Hare Krishna. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Salakaya Chakshurunmilitam Jena Tasmai Shri Guruve Namaha. Namam Vishnupadaya Krishna Prishnaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschachalesha Tarine. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Shri Gaur Bhaktivinoda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Just a welcome to all of our guests locally and elsewhere. And I think it was 1 month, four weekends. What happened? Huh? Huh? We missed 3 Sundays. I missed 3. We didn't miss 3 Sundays, but we sort of took 3 Sundays off. 3 vasárnap nem volt lecke. Hangosítás is van. And so we're going to continue where we last left off. Onnan fogjuk folytatni, ahol abba hagytuk. It took me about 2 hours yesterday to figure out where we left off. Körülbelül 2 órámba tellett tegnap, hogy megtaláljam, hogy hol hagytuk abba. That was just to figure it out. I didn't remember. I just sort of, by the process of elimination. Nem, hogy emlékeztem rá, csak kizárásos alapon. And so we'll continue. We had more or less a introduction to this second verse of Siksastakam. Legutóbb egy bevezetést tartottunk a Siksastakam második verséhez. And so I'll definitely try to, I definitely will finish today. Ma mindenképpen fogom fejezni. And let's see how we do. We're getting a really early start. Meglátjuk, hogy megy, jó korán kezdünk. And so let me just make a few announcements, or actually rather we'll start by singing the second verse or the second song of Bhaktivinoda Thakur. Azzal kezdjük, hogy elénekeljük Bhaktivinoda Thakur második dalát, which glorifies the holy name of the Lord. Ami az Úr szent nevét dicsőíti. Specifically here, the second Siksastakam shloka. Itt kifejezetten a második Siksastaka verse. Hare Krishna. Tunhudaya sagara taraite prani namaneka tuachika Auliani. Shakala Shakati Dei Nameto Hara
grahanera kolinahi kala vichara. Shri Nama Chintamani Tohara Shamana Vishve Vila Holy Karuna Nidana Tu Adoya Aichana Paramaudara Ati Shoya Mandanata Bhagahamara Nahi Jana Malonami Anuragamora Shila Bhakati Vinoda Chitta Duke Vibora Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Miért szélje kajtának? Jaya Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam. Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Jai Nitai Gaur Premanandi, Hari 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 Bo.
Jayam Vishnupad Paramahamsa Paravikjaya Asuttarasat Sisi Madhave Charanarvinda Bhaktivinoda Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai Anant Koti Vaishnavrinda Ki Jai Namacharya Shri Das Thakur Ki Jai Shri Rup Sanatan Bhattaraghunath Das Shri Goswami Das Raghunath Prabhu Ki Jai Sat Goswami Prabhu Ki Jai Prem Go Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gauru Bhaktivinoda Ki Jai Radha Krishna Gop Gopinath Shyamakunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Jai Vrindavan Dham Ki Jai Mathura Vrindavan Dham Ki Jai Mayapurna Dham Ki Jai Gangamayi Junmayi Ki Jai Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai Shri Harinam Sankirtan Ki Jai Transcendental Book Distribution Ki Jai Shri Radha Shyamsundar Ki Jai Janitai Gaura Premanandi. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. Jai Srila Prabhupada Ki Jai. Because we haven't read the translation to this yet, so I'll read it, although everyone can see it. Mivel még nem olvastuk el a fordítását ennek a dalnak, elolvasom, ha bár mindenki látja. At least I believe you can see it. Legalábbis úgy tudom, hogy látjátok. O Lord, you are an ocean of mercy. You have brought your innumerable holy names to this world and have taught the chanting of them to the fallen living beings just for their deliverance. Ó, Uram, Te a kegyóceánja vagy, magad hoztad el megszámlálhatatlan neveidet ebbe a világba, és megtanítottad éneklésüket az elesett lelkeknek, hogy azok felszabadulhassanak. You invest all your energies in your own holy name, and for chanting your holy name, you have not established any rules such as consideration of time or place. Ezen szent neveidet felruháztad minden energiáddal, miközben éneklésüket nem kötötted olyan szabályokhoz, mint a hely vagy az idő figyelembevétele. Your divine holy name being non-different from you is like a touchstone. You've distributed your holy name throughout the entire creation, and that is the essence of your kindness. Fenséged, szent neved, mely nem különbözik tőled olyan, akárcsak egy érintőkő. Az, hogy odaadtad a neveket az egész teremtésnek, jelzi végtelen jóságodat. Such is your mercy, which is supremely magnanimous, O Lord, but I'm extremely unfortunate. Ilyen a te kegyed, a legtisztább jóindulat. Ó, Uram, én azonban rendkívül szerencsétlen vagyok. My attraction for the holy name has never come about, therefore the heart of Bhakti Vinod is overcome with sadness. Semmi vonzódás nincs bennem szent neveid iránt, Bhakti Vinod szívét emiatt a bánat tüzelmészti. Hare Krishna. Before we chant the verses of Siksastakam, and particularly today's verse, mielőtt elénekeljük a Siksastaka verseit, és kifejezetten a mai verset, just a few announcements, usual announcements. Néhány szokásos bejelentés. Over the last 3 weeks, we've had ongoing support from devotees as regards Nitya Seva. Az elmúlt 3 hét során támogattak a bakták bennünket Nitya Szévával. So I'd like to thank those devotees. Szeretném megköszönni ezeknek a baktáknak. Akila Yashodas and Manodar Devi Dasi, his wife. Akilás Rajadász és a felesége Manodar Devi Dasi. And then Vaktar Ishwan, one Nitya Seva, and his brother Vastar Zolt, another. Vakter István és Vakter Zsolt a testvére is egy Nitya Szévát ajánlottak. Whose name is actually Sachi Sindhu, right? Akit most már úgy hívnak, hogy Sachi Sindhu. And from abroad, thank you to Leela Patel. És külföldről pedig köszönet Lila Patelnek. So we had 4 Nitya Sevas the last 3 weeks. Úgyhogy 4 Nitya Szévát kaptunk az elmúlt 3 hétben. And we just made, just as a side, we just made a very major a purchase which would have taken up
I don't know, almost 20 Nitya Sevas just in Budapest. És egy komoly beruházásunk van most, ami 20 Nitya Sévának az értékét kötötte le Budapesten. And of course that's all in Radheshyam's name. És persze ez mind Radheshyam nevén van. So that's Nitya Seva, and there's still plenty of days open for others. Tehát ez a Nitya Séva, és még van sok szabad nap mások számára. Right, Mohan? And if you want to know more, contact Mohan. Ha szeretnétek többet tudni, akkor lépjetek kapcsolatba Mohannal. Or you can just write in and we'll connect you. Vagy csak írjatok, és majd kapcsolatba we have our office, our Nitya Seva office, where the team will immediately respond. Persze van a Nitya Séva irodánk is, és a csapat azonnal válaszolni fog. Okay, and now about books. Most pedig a könyvekről. I have a list of books for you to keep track of. Néhány könyv, amit jó, hogyha figyelemmel követtek. On Wednesday, then, which is, from what I understand, a very auspicious day astrologically. Szerdán, és úgy tudom, hogy asztrológiai szempontból ez egy nagyon kedvező nap lesz. I don't follow it too closely, but I've heard through the grapevine. Nem követem közelről, de a nagy elméktől hallottam. Sankalpa Kaumudi, this book is heading to the printers. A Sankalpa Kaumudi című könyv nyomdába megy. It's a very big book. It's in the region of 1,000 pages. Ez egy nagy könyv, 1000 oldalas. New format for the Krishna and Vrindavan series. Új formátumot kapott a Krishna Vrindavanban sorozat. Well, I can't show you comparison because I don't have either the old one, but the new one is the general format of BBT Bhagavatam. Nem tudom most megmutatni, mert nincs nálam egy korábbi kötet, de az új, az a régi, vagyis a Bhagavatamnak a méretével lesz azonos. So, of course, that's coming out in English. Ez most angolul jön ki. So, reserve your copy in advance with Bhakti Devi. Foglaljátok le a köteteiteket Bhakti Devinél. And whatever inquiries you have, then books@sivaramswami.com. Ha van kérdésetek, akkor írjatok a books@sivaramswami.com címre. Now something very new, and that is that, well, for want of a better name, the vlog book is coming out. És van egy új dolog, hogy kijön a vlog könyv. And vlog is a acronym for the videos, those little videos that I do. És ez a vlog, ezeknek a kis videóknak a rövidítése, amiket készítek. So this is the essence of those videos, or the script, edited script. És ez a könyv ezeknek a videóknak a lényegét tartalmazza, vagyis az editált szövegét. And it's to give people daily meditation. És az embereknek ez ilyen napi meditációt tud nyújtani. It's not a big book, it's about 250 pages. Nem egy nagy könyv, körülbelül 250 oldalas. It has over 100 themes in it, or meditations. Több mint 100 téma van benne, vagy meditáció. And well, devotees always consider these to be good material to sort of forward or pass on to relatives and people who aren't yet so much into Krishna consciousness. És a bakták mindig úgy tartják, hogy jó ezeket továbbadni rokonoknak, vagy olyanoknak, akik még nem annyira komolyak a Krishna tudatban. So these are available both in Hungarian and English. És ezt angolul és magyarul is kiadjuk. So where to get them? Same thing, books@sivaramswami.com, at least for now, or Bhakti Devi. Hol lehet beszerezni őket? Ugyanitt a books@sivaramswami.com címen, vagy Bhakti Devitől? Well, Bhakti Devi, actually. Isn't it? You've got an address? Yeah, anyway, you can see that address. I can't see it. Látjátok a címet, én nem látom.
And then, just to let you know that the Napareham and Shuddha Bhakti Chintamani are going well. Thank you for those who are ordering and purchasing. A Napárejam és a Shuddha Bhakti Chintamani szépen fogynak. Köszönet azoknak, akik rendelik, vásárolják. And there we had very limited printing, so get them while you can, because it'll be a while before we get back to those again. Korlátozott példányban nyomtatjuk, úgyhogy minél előbb szerezzétek meg a példányotokat, mert egy darabig nem fogjuk újra nyomtatni. Okay, and that's it. Miraculously, we're starting at 8 o'clock. Ennyi, és csodával határos módon most 8 órakor elkezdünk. Everything else, everything has sort of been said. Minden mást elmondtam. And of course, hoping that devotees are staying very safe. És persze reméljük, hogy a bakták biztonságban vannak. And not taking for granted either the fact that they're young. És ne tekintsétek ilyen természetesnek, hogy hát én fiatal vagyok. Or indestructible. Vagy elpusztíthatatlan. Or immortal like Hiranyakashipu. Vagy halhatatlan, mint Hiranyakashipu. So we should take care. Vigyázzatok magatokra. And yeah, the change here now, everyone's got a mask on. Itt most az a változás, hogy mindenki maszkban van. Because some people don't pull it over their nose, which decreases the effectiveness of it. Bár valaki nem teszi az orrára, ami csökkenti a hatékonyságát. But yeah, while we're here, then we should be careful. It's transmitted through airborne means as well. Míg itt vagyunk, legyünk óvatosak, mert a levegőn keresztül lehet átadni egymásnak. Okay, Siksastakam. Who knows all 8 verses? Ki tudja minden 8 verszakot? Okay, we have a pretty good showing. Elég jó az eredmény. Not everybody, though. De nem mindenki. Cheto darpanamarjanam vavamahadavagni nirvapanam Shreya Koirava Chandrika Vitaranam Vidya Vadhu Jivanam Anandam Buddhi Vardhanam Pratipadam Punam Ritasvadanam Sarvatma Snapanam Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam Namna Makari Bahudani Jasarva Shaktish Tatrapita niyamita smarane nakala etadrishi tava kripa bhagavan mamapi durdaivam midricham mihajanina nuraga tinadapi sunnichena tarorapi sahishnuna amanena manadena kirtaniya shadahari Nadanam najanam nasundarim kavitamba jagadishakamaye mama janmani janmanishvare bhavatad bhakti rahoit kitvai ainandatanuja kinkaram patitamam vishame bhavam buddho kripayata vapada pankaja stitaduli sadrisham vichintaya Nayanam galadashrudharaya Badanam gadagadarudhaya gira Pulakir nichitam bapukada Tavanam grahane bhavishyati Jugayitam nimishena Chakshusha pravishayitam Shunyayitam jagat sharvam Govindam virahiname Ashlishyava padaratam pinashtumam adarshanam marmahatam karotuva yata tatava vivadatu lampato matprananatastu saeva napara. Fine. We have now verse number 2. Most a második verset nézzük. And the translation for which I will just read the expanded translation, which is just at the beginning of my notes. Amit a fordítás most fel fogom olvasni, egy kicsit kibővítve, ez van a
jegyzetem elején. Or, well, this is probably the same. My Lord, O Supreme Personality of Godhead, in your holy name there is all good fortune for the living entities, and therefore you have many names such as Krishna and Govinda by which you expand yourself. You have invested all your potencies in those names, and there are no hard and fast rules for remembering them. My dear Lord, although you bestow such mercy upon the fallen conditioned souls by liberally teaching your holy names, I'm so unfortunate that I commit offenses while chanting the holy name, and therefore I do not achieve attachment for chanting. Uram, ó Istenség legfelsőbb személyisége, szent nevedben jelen van minden jó szerencse az élőlények számára, ezért számtalan neved van, például Krishna és Govinda, melyek révén kiterjeszted magad. E neveket felruháztad minden energiáddal, és a rájuk való emlékezést nem korlátozzák merev, szigorú szabályok. Drága Uram, noha olyan kegyes vagy az elesett, feltételekhez kötött lelkekhez, hogy nagylelkűen megtanítod őket szent neveidre, én oly szerencsétlen vagyok, hogy sértéseket követek el a szent név éneklése közben, és így nem ébredhet bennem ragaszkodás az éneklés iránt. Hare Krishna. We reviewed the introduction. Átnéztük a bevezetést. And that also included a sort of quick scan of the 10 offenses. Ahol egy kicsit átfutottunk a 10 sértésen is. Oh yes, by the way, you see this beautiful lectern over here? Látjátok ezt a gyönyörű állványt? Thank the devotees of Eger for bringing this. Köszönet az egri baktáknak, hogy elhozták. It's certainly much superior to stacking boxes on top of little eating tables. Sokkal magasabb rendű, mint hogy egymásra pakolunk dobozokat kis étkező asztalokon. It's see-through, it's minimalist. Áttetsző, minimalista. You can't hide anything. Nem lehet elrejteni semmit. So now we're going to go a little deeper into the verse itself. Most egy kicsit mélyebben belemegyünk magába a versbe. With different references. Különböző hivatkozásokkal. And maybe, I don't know, sometime in the future we'll have a big screen and we can project verses and so on so the devotees can see and follow as well. Lehet, hogy a jövőben majd lehet egy monitor, amire ki tudunk vetíteni verseket, hogy a bakták is tudják követni. So this verse is introduced by a Kaviraj Goswami. Ezt a verset Kaviraj Goswami bevezeti. Of course, all of these are at the end of Chaitanya Charitamrita. Persze mindezek a Chaitanya Charitamrita végén találhatóak. Chaitanya Charitamrita almost concludes with these verses. A Chaitanya Charitamrita szinte ezekkel a versekkel zárul. And the author quotes Chaitanya Mahaprabhu and comments. És a szerző idézi Chaitanya Mahaprabhut és magyarázza. So he writes, Utila Vishadadhanya Pade Apana Shloka Yahara Arta Shuni Shabayaya Dukkha Shoka. He says, lamentation and humility awoke within Sri Chaitanya Mahaprabhu, and he began reciting another of his own verses. By hearing the meaning of that verse, one can forget all unhappiness and lamentation. Sri Chaitanya Mahaprabhuban bánat és alázat ébredt fel, és egy újabb verset kezdett szavalni saját költeményei közül, melynek jelentését meghallgatva az ember megfeledkezik minden szomorúságról és bánatról. We'll come back to this verse a little later. Egy kicsit később majd visszatérünk ehhez a vershez. However, here we see that Kaviraj Goswami sort of entices us to pay attention. De látjuk, hogy itt Kaviraj Goswami úgymond ösztönöz bennünket arra, hogy figyeljünk. He says, if we hear the meaning of this verse, azt mondja, hogy ha halljuk ennek a versnek a jelentését, then we can forget our unhappiness and lamentation.
akkor megfeledkezhetünk minden szomorúságról és bánatról. of course, which are in relationship to devotional service and in life in general. Ami persze kapcsolatban áll az odaadó szolgálattal és általában az élettel. So, two things we get from this verse. This is Antya Lila 20.15. Két dolgot kapunk ebből a versből, ez az Antya Lila 20. fejezet 15. verse. One is that by hearing this verse of Siksastakam and of course other verses, Az egyik, hogyha halljuk a Siksástakamnak ezt a versét, és persze másik verseket is, one acquires attachment to the holy name. szert teszünk ragaszkodásra a Szent Név iránt. And attachment to the holy name means ultimately attraction to Krishna. És a Szent Névhez való ragaszkodás végső soron azt jelenti, hogy And vonzódás to Krisnához, And to everything that is related to Krishna. és mindenhez, ami kapcsolatban áll Krisnával. So, and when that attraction actually manifests, then one's unhappiness will go. Amikor ez a vonzódás megnyilvánul, akkor a boldogtalanság eltűnik. And the other thing is that as you get attraction, you get taste. És a másik dolog az, hogy ahogy felébred ez a vonzódás, ízt kapsz. Taste for chanting Krishna's holy names. Ízt Krishna szent neve énekléséhez. And this is the topic that we'll sort of really discuss. És ezt a témát fogjuk megbeszélni. And of course, chanting the holy name has different forms. És persze a Szent Név éneklésének különböző formái vannak. Just like we did earlier with kirtan. Mint hogy korábban kirtanoztunk. It can be done through the other form of kirtan, which is chanting japa. Lehet a kirtannak egy másik formája is, ami a japázás. Devotees also chant in their minds. A bakták az elméjükben is mantráznak. Brahmins, when they're chanting Gayatri mantra, they're doing also mantra japa. A brámanák, akik az elméjükben ismétlik a mantrát, ők is egyfajta mantra japát csinálnak. Sometimes it's easier to have taste when we're in a kirtan, dancing, chanting with others. Néha könnyebb ízt kapni, amikor kirtanban vagyunk, és másokkal együtt táncolunk és énekelünk. Because then it's a little difficult to separate, well, what's the holy name and what's having a good time. Mert akkor egy kicsit nehéz elválasztani, hogy mi szól a Szent Névről, és mi szól arról, hogy jól érzem magam. What's the nice effect of the music. Mi a zenének a jó hatása? So obviously all that gets laid bare. Persze ez mind ott van. When you're sitting alone chanting Hare Krishna. Vagyis ott marad, mikor leülsz Hare Krishnát énekelni. Sitting and chanting japa. Akkor csak ülsz és japázol. No music, nincs zene, no party, nincs buli. So it's just us and the holy name. Csak mi vagyunk és a Szent Név. So that gives us a good idea. Úgyhogy akkor az ad egyfajta elképzelést. Now, there are subsequent verses where Chaitanya Mahaprabhu elaborates himself on this verse. Vannak további versek, amelyekben Chaitanya Mahaprabhu maga fejti ki, bontja ki ezt a verset. And I'm just going to go over those translations. És el fogom olvasni ezeknek a fordításait. And the study or the analysis of these is always extremely instructive. Ezeknek a tanulmányozás és az elemzése mindig nagyon tanulságos. Extremely purifying. És nagyon tisztító erejű. So Srila Prabhupada would say that you can just study one verse of the Bhagavatam for months. Srila Prabhupada szokta mondani, hogy lehet a Bhagavatam egyetlen versét hónapokon keresztül tanulmányozni. Because all of the Vedic literature that's summarized in Vedanta Sutra, mert mind a védikus szentírás, amit a Vedanta Sutra összegez, that unlimited knowledge az a korlátlan tudás is contained within Srimad Bhagavatam. Benne rejlik a Srimad Bhagavatamban. So, just sort of reading a verse, you're hardly going to actually
get the full benefit. Tehát ha valaki csak úgy olvas egy verset, abból nem fogja megkapni az igazi hasznot. And that's one of the reasons why we have Bhagavatam classes. És ez az egyik oka, miért vannak Bhagavatam leckék. Because the Bhagavatam class is the elaboration of what's in the verse. Mert a Bhagavatam lecke, az kifejti azt, amit a vers It's tartalmaz. not an elaboration on what's in the head of the speaker. Nem azt fejti ki, hogy mi van a beszélőnek a fejében, But it's what Sutta Goswami, Shukadev Goswami want to say. hanem hogy mit is akar Sutta Goswami és Shukadev Goswami mondani. And what to speak of then when Chaitanya Mahaprabhu is speaking. Nem beszélve arról, amikor Chaitanya Mahaprabhu beszél. So he says here, Itt azt mondja, because people vary in their desires, you have distributed various holy names by your mercy. az emberek vágyai különböznek egymástól, így aztán kegyesen sokféle szent nevet elterjesztettél. Just going back to what I said before, one good example is the Atmarama verse. Visszatérve ahhoz, amit korábban mondtam, egy jó példa az Átmaráma vers. So Chaitanya Mahaprabhu describes this one shloka in 64 different ways. Chaitanya Mahaprabhu ezt az egyetlen slókát 64 különböző módon magyarázza. He explained that to Sarvabhauma Bhattacharya. Ezt elmagyarázta Sarvabhauma And Bhattacharya-nak, then also to Sanatana Goswami. és Sanatana Goswaminak is. And then he said, well, actually, and then, they're both all just amazed. És ők mind a ketten le voltak nyűgözve. And he says, well, actually, I just really touched the meaning of the verse. És ő meg azt mondta, hogy hát igazából épp csak, hogy így a felszínét kapartam meg a versnek. But there's unlimited explanations to the verse. De végtelen magyarázata van. So this is Siddhanta Boliyachiti. This is engaging our mind and intelligence. Ez az, amikor lefoglaljuk az elménket és az intelligenciánkat. Now he continues, he says, regardless of time or place, one who chants the holy name, even while eating or sleeping, attains all perfection. Aztán folytatja, nem számít sem az időpont, sem a hely, aki a szent nevet énekli, az még ha evés vagy alvás közben teszi is, teljes tökéletességet ér el. You have invested your full potencies in each individual holy name, but I'm so unfortunate that I have no attachment for chanting your holy names. Minden egyes szent nevedet teljes energiáddal itattad át, én azonban olyan szerencsétlen vagyok, hogy nem vonzódom az éneklésükhöz. And then we have Bhaktivinoda Thakur's explanation over here. És aztán itt van Bhaktivinoda Thakur magyarázata. I'm not going to go over it, but I have a 3-paragraph summary of their elaboration on the different points. Most nem fogunk átmenni rajta, de van egy 3 bekezdéses magyarázatom az összegzésre a főpontoknak. It'd be hard to just sort of follow, just listening. That's why it would be good if we actually had it either on a screen or actually even if projecting on a canvas. Amit nehéz követni, ezért jó lenne, hogyha vagy lenne egy monitor, vagy ha ki tudnánk vetíteni. But here's a brief summary of what Lord Chaitanya is saying. De itt van egy rövid összefoglalása annak, hogy mit is mond az Úr Chaitanya. Number 1, people vary in their desires. 1. Az emberek vágyai változatosak. Number 2, they receive a corresponding holy name. A második, hogy egy annak megfelelő szent nevet kapnak. A holy name that corresponds to their desire. Egy olyan szent nevet, ami a vágyukhoz illik. Chaitanya Mahaprabhu taught this process. Chaitanya Mahaprabhu tanította ezt a folyamatot. And it says throughout the creation. És azt mondja, hogy az egész teremtésben. And this teaching is His mercy, and it's the essence of His kindness. És ez a tanítás az ő kegye és a jó akarata, ennek a lényege. As far as this chanting, there's no consideration, time, place, or qualification. That's my point 6. A 6. pont, hogy nincs figyelembe véve a helyi körülmény és a képesítés. And very important, number 7, is that
one can attain all perfection. És a hetedik, nagyon fontos, hogy el lehet által érni minden tökéletességet. Why? Number 8. Miért? A nyolcadik. Because the full potencies are invested in the name. Mert a teljes hatalmát belehelyezte a névbe. And number 9, the name is like a touchstone. És a kilencedik, hogy a név olyan, mint egy érintőkő. It transforms the chanter. Transformálja azt, aki énekel. So you can see how these points come together and there's such a valuable content. Látjátok, hogy ezek az üzenetek hogyan kapcsolódnak, és hogy milyen értékes a tartalom. Full potencies in the holy name. Minden hatalom benne van a Szent Névben. So how do I attain perfection? Hogyan érem el a szeretetet? Well, you chant the holy name, Énekled a Szent and it Nevet, works like a touchstone, which means whatever you come in touch with, then you take on that quality. és olyan, mint egy érintőkő, vagyis amivel kapcsolatba kerülsz, az átveszi annak a tulajdonságát. So number 10, but there's a problem. A tizedik pedig, hogy de van egy probléma. And that's that we have no taste. És ez az, hogy nincs ízünk. Anuraga. Anurága. So therefore number 11, we're unfortunate. Ezért a 11. az, hogy szerencsétlenek vagyunk. Okay. Verse 2 is expanding further on our first shloka, Chaito Darpana Marjanam. A második vers az igazából így kibővíti az elsőt, a Csétodarpana Márjanamot. There the excellences of the holy name were glorified. Ott a Szent Név kiválóságai voltak dicsőítve. And in that verse, Chaitanya Mahaprabhu had established faith in the chanting. És abban a versben Chaitanya Mahaprabhu megalapozta az éneklésbe vetett hitet. The importance of the association of Vaishnavas. A Vaisnavák társaságának fontosságát. And then, yes, begin by chanting, by bhajana kriya. És elkezdte az éneklést, a bhajana kriyát. So these are our stages. Ado Shraddha, Tata Sadhu Sangha, bhajana kriya. Ezek a szintek. And now we're continuing this bhajana kriya, and very clearly in front of us is this problem of anarthas. Most folytatjuk ezt a bhajana kriyát, és ugye itt vannak előttünk az anarták problémája. So bhajana kriya, anartha nivritti are the subject of this verse. Ennek a versnek a témája a bhajana kriya és az anartha nivritti. Nam means holy names of Krishna. Nám azt jelenti, hogy Krishna szent nevei. Now this is in one sense a complex concept that's being enshrined here. Itt egy komplex elképzeléssel találkozunk. That's why I'm getting out the complex book. Ezért veszem elő ezt a komplex könyvet. I found impossible to read over the decades. Impossible. Amit lehetetlennek tartottam elolvasni az évtizedek folyamán. Sometimes I can sort of go into it and look at certain things, but otherwise it's... Néha előveszem és pár dolgot megnézek benne, de ezen kívül... In case you're curious, this is Vedanta Sutra of Baladev Vidyabhushan. Hogyha kíváncsiak lennétek, ez Baladev Vidyabhushan a Vedanta Sutrája. Srila Prabhupada also said, yes, we will also translate Vedanta Sutra. Srila Prabhupada is mondta, hogy igen, le fogjuk mi is fordítani a Vedanta Sutrát. And comment on it. És magyarázni fogjuk. Prabhupada he had a lot of plans. Prabhupádnak nagyon sok terve volt. Krishna had other plans. Krishnának pedig más terve volt. So, in brief, what we're talking about is that everything is a name of Krishna. Tehát röviden, amiről beszélünk, az, hogy minden Krishnának a neve. Floor, temple, lectern, book, Padló, head. templom, leckeállvány, könyv, fej. Primarily, these things are all names of Krishna. Elsődlegesen ezek mind Krishna nevei. And they are secondarily
present other objects that we're used to using here in the world. És másodlagos, hogy jelölnek olyan objektumokat, tárgyakat, amiket az anyagi világban használunk. Anyway, I'll elaborate on it, but just to mention, obviously the word or the name table doesn't have the same potency as the name Krishna. Ezt ki fogom fejteni, de nyilvánvaló, hogy ez a név, hogy asztal nem rendelkezik ugyanazzal a potenciával, mint az a név, hogy Krishna. But nam akari bahudha nija sarva shaktis. But there are unlimited desires unlimited names according to the desires of the living entities. De korlátlan név van az élőlények vágyainak megfelelően. And our desires are visible in the world around us. És a vágyaink láthatóak a bennünket körülvevő világban. And particularly that aspect of the world to which we have access. És abban az aspektusában a világnak, amelyhez mi hozzáférünk. So this is an interesting concept, isn't it? That nam, everything means Krishna. Ez egy érdekes koncepció, hogy minden Krishnát jelenti. And Jiva Goswami elaborates on this very extensively. És Jiva Goswami ezt nagyon hosszasan kifejti. Which good thing I'm not going to do. Jó dolog, hogy én ezt nem fogom megtenni. Because yesterday I couldn't find where it was. Csak azért, mert nem találtam meg. I just know it was in the Sandarbhas, but I looked in this one and that one, and even this morning. Emlékeztem rá, hogy a Szandarbákban van, de kerestem ebben, abban, még ma reggel is. Anyway, all that much better, otherwise that would have been today's class. De ez szerencsénk, mert különben az lett volna a mai lecke. Still, we're quoting here from Vedanta Sutra. Itt a Vedanta Sutrát idézzük. 2.3.15. Ez a 2.3.15-ös vers. This is the 15th sutra and the third pad, second adhyay. A harmadik pádában, a második ádjájában. And he says, és azt mondja, I can't read the Devanagari, he says, Arachara vyapashrayas tu syatu vyapadesha vaktyas tadbhava bhavitvat, which translated, but these words may denote primarily the Lord because he abides in the things movable and immovable, though this meaning of the word as denoting Brahman primarily is learned in a future time after hearing the scripture. De ezek a szavak elsődlegesen azért jelölik az Urat, mert ő minden mozgó és mozdulatlan dologban benne lakozik. De a tudás, de az a tudás, hogy a szavak csak Istenre utalnak, idővel ismerté válik, hogyha valaki hallja a Szentírást. Don't worry too much if you don't understand what that said. Ne aggódjatok, ha nem értitek, hogy ez mi volt. I don't understand everything that it says either. Én se értek benne mindent. But we have some explanation, some commentary on De this. vannak hozzá magyarázataink. And we have that from Baladev Vidyabhusan. Baladev Vidyabhusantól. We have it from Chaitanya Mahaprabhu. Illetve Chaitanya And Mahaprabhutól. then we have from Jiva Goswami. És Jiva Goswamitól. Chaitanya Mahaprabhu actually taught this science to his students, how everything means Krishna. Chaitanya Mahaprabhu ezt a tudományt tanította a tanítványainak, hogy minden Krisnát jelöli. And of course, don't take that in an impersonal way. És persze ezt ne személytelenül fogjátok fel. In other words, that the lectern has become Krishna and is as good as Radhisham. Nem, hogy ez a leckeadó állvány, ez Krishna és ugyanolyan, mint Radhisham. But in a specific way, de egy bizonyos módon it is Krishna. Krishna. And two reasons. És ennek két oka van. One is because everything is Krishna's potency.
Az egyik, hogy mert minden Krishna potenciája. And the other is because Krishna is in everything. És a másik, hogy mivel Krishna mindenben benne van. Does anything exist where Krishna is not there? Létezik valami, ahol nincs ott Krishna? So, when we address an object, Amikor egy tárgyat megnevezünk, or particularly if I'm addressing a person, vagy ha egy személyt szólítunk, now I call that body Sanatan, én ezt a testet Sanatannak and I nevezem, call this body Shambhihari. és ezt a testet Shambhiharinak hívom. What's the difference? Mi a különbség? Who's inside of them is different. Aki benne van abban a testben, az különbözik. Otherwise, outside, although they're shaped a little different, Másképp kívülről egy kicsit más a forma, but same body. de ugyanaz a test. So, what is within a object and what constitutes an object, Tehát, hogy mi van egy tárgyban, és miből áll egy tárgy, the form an object takes and the function it serves, egy tárgynak van egy formája és egy funkció, amit szolgál, defines what that real object is. That's what its name is. ezt határozza meg, hogy mi ez a tárgy és mi a neve. Or rather, the name that indicates this form, function, and resident, that is what the name is. Vagyis ami jelöli ezt a formát, funkciót, és ami benne van, ez a név. So, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is describes this in his commentary to Chaitanya Mahaprabhu teaching this to his students. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur magyarázza ezt, amikor magyarázza, hogy Chaitanya Mahaprabhu tanította a tanítványait. And he gives three different types of meanings for a word, or three different perspectives from which a word is approached. És háromféle perspektívát határoz meg, amivel meg lehet közelíteni egy szót. The unenlightened, the ordinary, and the enlightened. A nem megvilágosodott, a közönséges és a megvilágosodott. So the unenlightened usage of a word is that I call this a lectern. A nem megvilágosodott használata a szónak az, hogy én ezt egy leckeadó asztalnak tekintem. And why do I call it a lectern? Miért hívom így? Because it serves as a sense object. Mert érzéktárgyként szolgál. It means I can stand nicely and have all these things in front of me. Állhatok itt szépen, és itt előttem lehetnek ezek a dolgok szépen elrendezve. It means that it's transparent, so it doesn't really block the speaker so much. Átlátszó, ezért nem takarja ki az előadót annyira. So, or we talk about an apple. Vagy beszélhetünk egy almáról. Have an apple for breakfast. Krishna-völgyi apples are so tasty. Krisna-völgyi almát eszem reggelire, nagyon jó íze van. They become really, really good over the years. Az évek folyamán nagyon ízessé váltak. I guess as the trees get older, then their product becomes more tasty. Biztos, hogy a fák öregszenek, finomabb a termésük. So when I say that apple is an object of sense enjoyment, something that I can eat, that tastes good, that looks nice, that keeps the doctor away. Ameddig ez az alma egy érzéktárgy, ami jól néz ki, jó ízű, jó érzés enni, és távol tartja az orvost. That's a unenlightened view of an apple. Ez egy nem megvilágosodott nézet az almával kapcsolatban. Just seeing it from using the word in the most distant context. A szót a legtávolabbi kontextusban használjuk. And then there's sort of the ordinary use of the word. Aztán van a szónak a közönséges használata.
Now, unfortunately, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur isn't elaborating on these things. Sajnos ezt Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur nem fejti ki, But I'm elaborating on them de én kifejtem. with the hope that I'm doing what he wanted to say. Abban a reményben, hogy azt mondom, amit ő mondani So akar. this is the sort of academic approach to the lectern or the apple. Ez egy tudományos közelítés az almához, vagy a lecke adott And asztalhoz. a more intellectual approach to the lectern and the apple is that, well, these are actually just conventions. These are names that are attributed to objects, but they actually don't really have any intrinsic substance. Egy intellektuálisabb megközelítése a leckeadó asztal vagy az alma elnevezésnek az, hogy ezek igazából csak random elnevezések, amikkel jelölünk tárgyakat, de nincs igazi szubstancia mögöttük. Because from the academic point of view, you could just as well call this an apple. Mert tudományos szempontból ezt is lehetne almának nevezni. And if we all grew up calling this an apple and calling an apple a lectern, then we wouldn't know the difference. Hogyha úgy nőttünk volna fel, hogy ezt neveztük volna asztalnak, és az almát neveztük volna leckeadó asztalnak, akkor nem lenne különbség. So this is just, it's conventional knowledge. It's a certain convention. Ez egy hagyomány szerinti tudás, van egy hagyományunk. That, you know, we call this a temple, but we could also be calling it an apple. Az a hagyományunk, hogy ezt templomnak nevezzük, de hívhatnánk almának is. Which means that actually names intrinsically don't really have any meaning. Ami azt jelenti, hogy a nevek önmagukban nem tartalmaznak jelentést. We give them a temporary meaning. Mi egy ideiglenes jelentést adunk nekik. And if you study history, you see that over the centuries or millennia, people change names of different objects. És hogyha nézitek a történelmet, akkor látjátok, hogy évszázadokon, évezredeken keresztül az emberek megváltoztatják bizonyos tárgyaknak a nevét. So, for instance, even not so long ago, now we call something a mouse. Not something, we call that little thing a mouse. Például most van ez a kis állatka, amit úgy nevezünk, hogy egér. But Robert Burns called it wee cowren timrin musi. He called it a musi. De Robert Burns úgy hívta, hogy musi. Burns, musi. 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 Yeah, but now a moose is a very big sort of deer with big horns. De most ez az angol szó, hogy moose, ez egy nagy őszt jelöl, akinek nagy szarvai vannak. So use of words is relative. This is sort of the ordinary vision. Tehát a szavak használata relatív, ez a közönséges látásmód. And this enlightened vision is what is here in Vedanta Sutra. És a megvilágosodott látásmód az, amit itt a Vedanta Sutrában találunk. So that every word, every sound ultimately is Krishna and denotes Krishna. Hogy minden szó és minden hang valójában Krishna és Krishnát jelöli. So it's a name of Krishna. Tehát Krishnának a neve. The example that Baladev Vidyabhushan gives here, it's just like gold. Baladev Vidyabhushannak a példája itt az arany. So gold is one. Ugye az arany az egy. But you got a gold ring, a gold bangle, a gold necklace, a bar of gold. De van aranygyűrű, arany karkötő, arany nyaklánc, arany tömb. We saw not long ago some gentleman who had himself for $500,000 a gold shirt. Láttunk nemrégen egy úriembert, akinek $500 millió egy arany inge volt. You know how heavy that is? Tudjátok, hogy ez milyen nehéz? Walking around in India. Indiában abba mászkálni. He had to have bodyguards around him, obviously. És testőrökre volt szüksége persze. What is the point? Mi értelme van? You just weigh yourself down, so like you can Csak egy hardly nagy walk, súlyt cipelsz, just to show off that you've got a shirt made of gold. hogy mutogassd, hogy neked arany inged van. So similarly, it's the same Krishna.
Hasonló módon ez ugyanaz a Krisna, and Krishna manifests in this floor, és Krisna megnyilvánul a padlóban, Krishna manifests in the wall, megnyilvánul a he falban, manifests here megnyilvánul itt, as an apple, mint alma, in so many different ways. és annyiféle módon. So it's the same, we say Krishna, Vedanta Sutra says Brahman. Tehát ugyanígy mi azt mondjuk, hogy Krisna, a Vedanta Sutra azt mondja, hogy Brahman. So same Brahman is manifesting in different ways, just like gold takes many different shapes. Ugyanaz a Brahman nyilvánul meg sokféle módon, mint ahogy az arany is sokféle formában megjelenik. So similarly, Krishna is in everything. Hasonló módon Krisna mindenben benne van, He's in everything as the super soul, mindenben benne van, mint a felső lélek, Shiva Daksha Vishnu, and he's also everything is also his energy. Siradakasai Vishnu, és ugyanakkor ő mindenben az energia. So from these two points of view, everything therefore represents in this Krishna. Tehát ebből a szempontból minden Krisnát képviseli. And És ő. Reflects certain aspects of Krishna-ness. És a Krishnaság egy bizonyos aspektusát képviseli, tükrözi. The floor, we can look, it represents hardness, it represents stability, it Padló képviseli a keménységet, a stabilitást, the ability for us to move. képességet, hogy tudunk rajta mozdulni. These are all different features of Krishna, and therefore they're reflected in Krishna's name. Ezek mind Krishna jellemzői, és ezért tükröződnek az ő nevében. So it's not a new thing. Krishna is saying, Rasaham Apsukonteya, he says, you drink water, well, I'm the taste in the water. Ez nem egy új dolog, hiszen tudjuk, hogy Krishna mondja, hogy én vagyok a víz íze. So Krishna is both the taste in the water, Krishna az íz a vízben, he's also the water, ő maga a víz is, because it's his potency, mert az ő potenciája, and at the same time, he's different from it all. és ugyanakkor különbözik is mindentől. He's also Golokadhamni Nijadhamni. He's also as a person in one place. És ugyanakkor ő egy személy is, aki egy konkrét helyen van. So this is what this Nam is about. Erről szól ez a Nám. And I'm just looking for Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is writing 3BI1. Being fully absorbed in Krishna, the Lord explained the names of Hari in all the sutras, aphorisms, and commentaries. Teljesen elmerülve Krisnában, az Úr elmagyarázta Hari neveit az összes szutrában, aforizmában és magyarázatban. It's very important because then is there such a thing as something being different from Krishna? Nagyon fontos, mert akkor van-e olyan, ami különbözik Krisnától? So obviously nothing can be different from Krishna. Nyilvánvaló, hogy semmi sem tud különbözni Krisnától. Abhinatva namanamino, and Krishna is non-different in his name. És Krishna nem különbözik a nevétől. Therefore, nothing can be different from Krishna's name. Ezért semmi sem tud különbözni Krishna nevétől. He's been around. He's sort of missed the boat down to Mexico. Itt van egy ideje, lemaradt a hajóról Mexikóba. And this is the real theme of Shastra, and I'll come to that a little later. És ez a sásztra valódi témája, és majd erre visszatérek később. Okay, so there are two main topics here in this verse. Tehát ebben a versben két fő téma van. One is Krishna's investing potencies in his name. Az egyik, hogy Krishna belehelyezi a potenciáját a nevekben. And the other one is our lack of love and lack of taste. A másik pedig, hogy bennünk hiányzik a szeretet és az íz iránta. Very
interesting concept which is repeated in the Bhagavatam, and obviously it's something that we can find elsewhere. Nagyon érdekes koncepció, amit persze ismétel a Bhagavatam, és amit máshol is megtalálunk. And that is that Krishna has many names because devotees have many desires. És ez az, hogy Krisnának azért van sok neve, mert a baktáknak sokféle vágya van. In other words, there's a correlation between Krishna's names and the desires of the jivas, the living entities. Vagyis van egy kapcsolat Krisna nevei és a bakták, az élőlények vágyai között. In the Bhagavatam, I think it's Lord Brahma who's saying that Krishna is so kind that he appears in the form that a devotee worships him. A Bhagavatamban azt hiszem, hogy az Úr Brahma mondja, hogy Krisna megjelenik abban a formában, amiben a bakta imádja őt. Some want to see him as the Shingadev. Valaki úgy látja őt, mint Some want to see Nisimhadev. him as Shyamasundar. Valaki úgy akar látni, mint Shyamasundar. Some want to see him as Lord Ramachandra. Valaki úgy akarja látni őt, mint az Úr Ramachandra. So, in the same way that Krishna says in the Gita, Jyajatamam prapadyante, he says, I reciprocate with devotees. Ahogy Krishna mondja a Gitában, hogy én viszonzok a baktáimmal. And how many desires do devotees have? Well, there's unlimited devotees. Hány vágya van a baktáknak? Hát korlátlan számú bakta van. So, therefore, Krishna manifests unlimited forms. Ezért Krishna korlátlan formát nyilvánít meg. In all of these forms, he has a exclusive residence. Mindezeknek a formáknak van egy saját lakhelye. Where all the devotees who have that same common desire for that form, they appear there, and they're in that Vaikuntha planet serving the Lord. Ahol megjelennek mindazok a bakták, akiknek közös a vágya, egyezik, hogy kit akarnak imádni, és ott szolgálják ezen a Vaikuntha bolygón az Urat. So it's a very novel idea, because Nam Namakari Bahudani Jasarva Shaktis. It seems like Krishna is just reciprocating and responding to the desires of the devotees. Nagyon újszerű elképzelés, mert azt mondja, hogy igazából Krishna csak viszonoz a bakták vágyával. So Krishna expands himself. Krishna kiterjeszti magát. And then he reciprocates with his creation. És viszonoz a teremtésével. And then you've got, as I mentioned, different names of Krishna. És aztán, ahogy említettem, vannak Krishnának a különböző nevei. And those names vary. Some of the names are defining Krishna in relationship to his devotees. És ezek különböző nevek, és vannak olyanok, amelyek Krishnát a baktáival kapcsolatban definiálják. These are some of Krishna's favorite names. Ezek Krishnának a kedvenc nevei. Because he likes to be associated with his devotees. Mert szereti, amikor a baktáival kapcsolatban említik őt. So, Yashoda Nandan, Nandana Nandan, Radhika Ramana. These are names of Krishna in relationship to devotees. Ezek Krishna nevei, amelyek baktákkal állnak kapcsolatban. And these are Krishna's favorite names. És ezért ezek Krishna kedvenc nevei. By which he's called. Amelyeken hívják őt. Then we have names according to Krishna's pastimes. És aztán vannak nevek Krishna kedveléseivel kapcsolatban. So you have Damodar. Mint Damodar. When I was coming up, it's a very favorite name. It's the name where Krishna's waist is being tied down. Most közeledik ez az időszak, amikor emlékezünk erre a nagyon kedvenc névre, ami azt jelenti, hogy Krishna a derekánál fogva meg van kötözve. So Krishna is very deep. Krishna nagyon mély. Just like before we're talking about going in depth in studying a verse. Korábban beszéltünk róla, hogy mélyen tanulmányozni egy verset. Well, when you say Damodar, amikor azt mondod, hogy Damodar, particularly when it's said with love, és főleg amikor szeretettel mondod, when Krishna hears that, he sees the whole pastime. Amikor Krishna ezt hallja, akkor ő látja az egész kettelést. He enters into that whole pastime. Belép az egész kettelésbe. So it's not just a word, it's the whole lila. Ez nem csak egy szó, hanem az egész lila. Because
ultimately all of these things are not different. Mert végső soron mindezek a dolgok nem különböznek. There's no difference between Krishna's pastime and Krishna's name. Nincs különbség Krishna kedvelései és Krishna neve között. So when we say Krishna's name, then the corresponding pastime manifests. Ezért amikor Krishna nevét mondjuk, akkor egy annak megfelelő kedvelés is megnyilvánul. And then there's also in regards to Krishna's qualities. És aztán ezek Krishna tulajdonságaival is kapcsolatban állnak. Karuna Sindhu, the ocean of mercy. Karuna Sindhu, a kegy óceánja. Hey Krishna, Karuna Sindhu, Dhino Bhando, Jagatpate, Gopesha, Gopika Kanta, Radha Kanta Namostute. Here are different names, and they are in relationship to Krishna's form and his qualities, his pastimes, his devotees. Vannak nevek kapcsolatban Krishnának a formájával, neveivel, tulajdonságaival, kedveléseivel, baktáival. And so a very important verse in the Bhagavatam, Van a Bhagavatamban egy nagyon fontos vers, which I'm going to get out Vishwanath Chakravarti Thakur's commentary. amihez előveszem Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázatát. And it's a verse that you all know. Ez egy olyan vers, amit mindannyian tudtok. I hope you all know. Remélem. Evam rata supriyanama kritya. Who knows that verse? Ki tudja ezt a verset? No one knows. Senki. Vila Sukha, you don't know? Evam rata supriyanama kritya jatanuraga druta chitta uchay. Hare Krishna. You don't know? Okay, anyway, then here's a verse that you should know. Akkor itt van egy vers, amit tudnotok kellene. It's a very important verse. Egy nagyon fontos vers. And I'll just read the translation then, since you don't know it. Elolvasom a fordítást, mivel nem ismeritek. By chanting the holy, this is from the 11th canto. Ez a 11. énekből van. Maharaj Nimi is hearing this. Nimi Maharaj hallja. By chanting the holy name of the Supreme Lord, one comes to the stage of love of Godhead. Then the devotee is fixed in his vow as an eternal servant of the Lord, and he gradually becomes very much attached to a particular name and form of the Supreme Personality of Godhead. As his heart melts with ecstatic love, he laughs very loudly or cries or shouts. Sometimes he sings and dances like a madman, for he's indifferent to public opinion. A legfelsőbb Úr szent neve éneklése által az ember eléri az Isten iránti szeretet szintjét. Ekkor a bakta megszilárdul a fogadalmában, mint az Úr örök szolgája, és fokozatosan, nagyon erős ragaszkodása fejlődik ki az Istenség legfelsőbb személyisége egy bizonyos neve és formája iránt. Ahogy a szíve elolvad az extatikus szeretettől, nagyon hangosan nevet, vagy sír, vagy kiáltozik. Néha énekel és táncol, mint egy őrült, mert közömbös ahhoz, hogy mit gondolnak róla mások. Anyway, it starts off, Evam Vrata Swapriyanama. Swapriyanama. That name which is dear to that devotee. In other words, devotees chant the name that's dear to them. Tehát úgy kezdődik ez a vers, hogy Evam Vrata Swapriyanama, vagyis a bakták azt a nevet éneklik, amely kedves a számukra. Sanatana Goswami also describes this. Sanatana Goswami is beszél erről. He also described the devotees like to chant the names that they prefer. Ő is azt mondja, hogy a bakták azokat a neveket szeretik énekelni, amelyek kedvesek nekik. Okay, let's not get distracted though from our Maha Mantra. Ne térjünk el persze a Maha Mantránktól. That all of a sudden now we're going to start chanting some other mantra. Hogy most hirtelen valamilyen más mantrát kezdünk And we'll énekelni. understand why the Maha Mantra is so important and why Krishna's name is so important. Értjük, hogy a Maha Mantra miért annyira fontos, és Krishna neve miért annyira fontos. But here, this is talking about devotees who have attained the very exalted stage of Krishna consciousness, those who are on the platform of prema. Itt olyan baktákról van szó, akik a Krishna tudat nagyon emelkedett szintjén állnak, akik már elérték a prémát. And here we see the same word, of course you don't see it, you hear it, jata anuraga.
És itt ugyanezt a szót látjátok, vagyis ti nem látjátok, de halljátok, hogy jata, anurága. Jata. Anuraga is now born. Az anurága megszületett. Just for your reference, if you want to know, this is 11th canto, 2nd chapter, verse 40. Hogyha tudni akarjátok, akkor ez a 11. ének második fejezet 40. verse. So, at that stage, devotee may be preferring to chant because he's absorbed in love for Krishna. He's already evambrata by his strong, regulated devotional activity. He's actually risen to the stage of love. Tehát itt már a bakta az erős szabályozó gyakorlata által felemelkedett a szeretet szintjére. So at that stage, he's absorbed in Krishna's pastime. Ezen a szinten el van merülve Krishna ketteléseiben. And devotee will prefer pastimes. És a bakta bizonyos ketteléseket jobban fog szeretni. I hear that there was a debate in America, and this fly participated in that debate. Hallottam, hogy volt egy vita Amerikában, és ez a légy részt vett azon. And he's come all the way over here to bless us. És eljött idáig, hogy megáldjon bennünket. Okay, anyway. And then according to that particular pastimes and qualities, then the devotee will be singing those corresponding names. És a kettelés és a tulajdonságok szerint a bakta annak megfelelő neveket fogja énekelni. Now these things happen. His heart melts with love. És akkor ezek a dolgok történnek, hogy a szíve elolvad a szeretettől. He laughs, Nevet, cries or shouts, sír vagy kiáltozik. sometimes sings and dances like a madman. Néha úgy énekel és táncol, mint egy őrült. I'm amazed that no one here knows this verse. Érthetetlen, nagyon furcsa, hogy nem ismeritek ezt a verset. This senki. is like, Sharirara Vidyajal in devotional circles. Ez olyan az odaadó körökben, mint a Sarira Vidyajal. So Vishwanath Chakravarti Thakur explains it in this way. Vishwanath Chakravarti Thakur így magyarázza. So by chanting, he's developed prema. Tehát az éneklés által kifejlesztette a prémát. Jatanuraga. Jatanuraga. And in prema, he has this extraordinary longing to see the Lord, so his heart melts. És a prémában van ez a nagyon erős vágyakozás, hogy lássa az Urat, és elolvad a szíve. And then he sees the following pastime. És akkor látja a következő kettelést. And he's describing this. És ezt leírja. Oh, that thief of son of Yashoda. Ó, ez a tolva, a Jasoda fia. He has entered the house to steal butter. Bement a házba vajat lopni. He should be caught and driven away. El kellene kapni és elkergetni. So now here's the devotee in this ecstasy, and he's seeing and Krishna entering into the house of one of the gopis. Így egy bakta extázisban látja, hogy Krishna bemegy egy gópinak a házába. And now of course we're talking about Krishna in his childhood pastimes. És persze itt Krishna gyerekkori ketteléseiről Or beszélünk. boyhood pastimes. Vagy a kisfiú ketteléseiről. And he's coming to steal butter with his friends. És jön vajat lopni a barátaival. So he's in the role of a Brijbasi. He said you should catch him and beat him. Egy Brijbasi szerepében van, és azt mondja, hogy el kellene kapni és meg kellene verni. And then when Krishna hears the voice, and now he's observing this in his prema. És akkor ő ezt látja a prémájában. And Krishna hears the voice of an old woman in the house, old gopi. És Krishna hallja egy idős gopinak a hangját a házban. Then he's watching Krishna's running off. Aki látja, hogy Krishna elszalad. So when he had this darshan, then he was laughing. Amikor volt ez a darsanya, akkor felnevetett. When you have the darshan, you also laugh. Hogyha neked van darsanod, akkor te is nevetni fogsz. But to have the darshan, you have to know this verse. De ahhoz, hogy legyen darsanod, ismered kell ezt a verset. Okay. But then when Krishna runs off, then the vision disappears. De amikor Krishna elszalad, akkor eltűnik a látvány. So he laughs very loudly. Nagyon hangosan nevet. And then now he cries or shouts. És aztán sír vagy kiáltozik. And
And people around them, they don't know what's going on. És az emberek körülötte nem tudják, hogy mi They történik. just sort of, this is why Vaishnavaya Kriya Mudra, that very difficult to understand what is the conduct of such an exalted devotee. Ezért mondjuk, hogy milyen nehéz megérteni egy emelkedett bakta So he viselkedését. starts crying. He said, oh, I had this wonderful vision, I had this great treasure, and now I lost it. Elkezd sírni, mondja, hogy volt egy gyönyörű látomásom, és most And he elvesztettem. cries after Krishna, where are you, where are you? És sír Krishna után, hol vagy, hol vagy? And then all of a sudden, he hears Krishna's voice. És aztán hirtelen meghallja Krishna hangját. Krishna says, okay, I'm here, I've come, I heard you crying. Krishna azt mondja, hogy itt vagyok, eljöttem, hallottam, hogy He sírsz, says, don't cry anymore. most már ne sírjál. So again, then Krishna appears. És akkor Krishna újra megjelenik, Maybe within that lila, or he may just appear in front of the devotee. vagy abban a lilában, vagy a bakta előtt megjelenik. And when the devotee sees Krishna, then he again, sometimes he sings and dances. És amikor a bakta látja Krishnát, akkor megint néha énekel és táncol. And he's calling out, oh, today I've been successful, today I've achieved perfection. És kiáltozik, hogy ma elértem a tökéletességet, sikeres And vagyok. then it says lokabhaya. He doesn't care about what the world around him is thinking. És aztán azt mondja, hogy lóka bája, nem érdekli, hogy a körülötte lévők mit He gondolnak just róla. dances in ecstasy. Csak táncol extázisban. So here's a verse. Tehát itt van a vers, Now, Vishwanath Chakravarti Thakur is opening it up. most Vishwanath Chakravarti Thakur feltárja, And so making it more accessible for us. és jobban hozzáférhetővé teszi a számunkra. So naturally we were talking about Krishna's names, Tehát természetesen Krishna neveiről beszélünk, that devotees have preferences in terms of the names that they chant. és a baktáknak megvannak a kedvenc neveik, amiket szeretnek énekelni. Everything represents the name of the Lord. Minden az Úr nevét képviseli. So then the question comes up, and are they all equal? És akkor felmerül ez a kérdés, hogy mindegyik egyenlő? Do all these names have the same potency? Ugyanolyan potenciával bírnak ezek a nevek? Nija sarva shaktis? Invested. You've empowered these names. Krishna felhatalmazta ezeket a neveket. So, yes and no. Igenis és nem is. We have such a good philosophy. Olyan csodás We satisfy filozófiánk van. everybody. Mindenkit elégedetté tesz. Yes, no, simultaneously. Igen és nem egyszerre. So, yes, in one sense, they're all equal in that they're all transcendental. Egy szempontból mind egyenlőek és mind transzcendentálisak. None of them are material. Egyik sem anyagi. So, you have, for instance, Paramatma, Ott van például Paramatma, or Mahavishnu, vagy Mahavishnu, and then you have Krishna. és aztán ott These van are all Krishna. transcendental Ezek mind because transzcendentálisak. Abhinatma Namanam, there's no difference between Krishna and his names. Mert nincs különbség Krishna és a nevei között. Still, there's a hierarchy or degree in which perfections are manifest in Mégis transcendence. van egy hierarchia, hogy a tökéletesség megnyilvánul a transzcendensben. So if you compare it, compare all of those names, then you will see that the name Krishna is the best. Hogyha összeveted az összes nevet, akkor meg fogod látni, hogy a Krishna név a legkiválóbb. Bhagavatam starts off, Krishnastu Bhagavan Swayam. A Bhagavatam ezzel kezdődik, hogy Krishnastu Bhagavan Swayam. Krishnastu Bhagavan Swayam also means Krishna's name is the Swayam name, is the original name. Ez a Krishnastu Bhagavan Swayam azt is jelenti, hogy Krishna neve a Swayam név, az eredeti név. Just as Krishna is the original form of Bhagavan, similarly Krishna's name is the original name from which all other names come. Ahogy Krishna Bhagavan eredeti formája, úgy a Krishna név az eredeti név, amiből minden más név lesz. So,
There's a quote in Prabhasa Purana, which I never heard of. Van egy idézet a Prabhasa Puránában, amiről nem hallottam. You heard of it? No. Anyway, it's bona fide because Jiva Goswami is quoting it. Biztos, hogy hiteles, mert Jiva Goswami idézi. And there it says Krishna's talking to Arjuna. És itt Krishna Arjunához beszél. Nam mukyatamam nama Krishnaikya me parantapa. So here you recognize the name Parantapa, Arjuna's name. Látjátok itt ezt a Parantapa nevet, ami Arjuna neve. So here Krishna is saying that of all of my names, the name Krishna, Mukhya, it's the foremost. Tehát itt azt mondja, hogy az összes név közül ez a Krishna név, a Mukhya, a legfőbb. And we see this in the hierarchy of divinity. There's also the similar hierarchy of the names of the divinity. És látjuk az istenség hierarchiájában, hogy a neveknek is van egy hierarchiája. Krishna, and then we have Nishinga and Lord Ramchandra, and then we have other incarnations of the Lord, which are determined by the amount of potency or personal empowerment invested in them. Ott van Krishna neve, Nisimha neve, Ramachandra neve, és ezek különböznek abban a tekintetben, hogy milyen hatalommal vannak felruházva. So, name of Nishingadev is greater than the name of Vishnu, Kurma, Matsya, and so on. Nishingadev neve kiválóbb, mint Vishnu, Matsya vagy Kurma neve. But the name of Ramachandra is greater than the name of Nishingadev. De Ramachandra neve kiválóbb, mint Nisimhadev neve. Or for that matter, the 1000 names of Vishnu. Vagy mint Vishnu 1000 neve. And then there's this lovely quote, which is from the Padma Purana. Van ez a szép idézet a Padma Puránában. Prabhupada is citing in CC. Prabhupada idézi a Chaitanya Charitamrita. And I'm just reading it because you can see how nice it sounds. This is Lord Shiva speaking to his wife. Elolvasom, mert olyan szép hangzása van, ezt az Úr Shiva mondja a feleségének. I'm not going to ask you if you know this verse because I don't know it either. Nem kérdezem meg, hogy tudjátok-e ezt a verset, mert én se tudom. Now at this stage, it's the verses that I'm forgetting, not the verses that I'm memorizing. Ezen a szinten arról beszélek, hogy mik azok a versek, amiket már elfelejtettem, nem az, hogy mit memorizálok. You got time to remember, and we should use our intelligence for that. Van időtök emlékezni, és használjuk erre az intelligenciánkat. Rama rameti rameti rame rama manorame. Sahasranami bistulyam rama nama varanane. Very beautiful. Rama rameti rameti rame rame manorame. Lord Shiva saying. He says, O Varanana, I chant the holy name of Rama, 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 and thus enjoy this beautiful sound. This holy name of Ramachandra is equal to 1000 holy names of Lord Vishnu. Azt mondja, hogy ó Varánana, éneklem Ráma, Ráma, Ráma szenneveket, és így élvezem ezt a csodálatos hangot. Az Úr Ramachandra szenneve egyenlő az Úr Vishnu 1000 szennevével. Rama, Rama, Rameti, Rame, Manorame. So, Rama, Rama, Rameti, I'm chanting these names, Ram, Ram, Ram. Éneklem ezeket a neveket, hogy Rám, Rám, Rám. Rame, I enjoy. Rami, és élvezem. Ram, Rame, the holy name of Ram. Rámi, Rám a szent nevét. Mana Rame, most beautiful. Mana Rami, a leggyönyörűbb. Rama, Rama, Rameti, no. Rama, Rameti, Rameti, Rame, Rame, Manorame. Lord Shiva is a great poet. Az Úr Shiva egy kiváló költő. One more time.
Még egyszer. Rama, Rameti, Rameti, Rame, Rame, Manorame. And Krishna's name is greater than the name of Lord Ram. És Krishna neve kiválóbb, mint az Úr Ráma neve. In Chaitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami says, Mukti hetu kataraka, hey Rama nam, Krishna nama paraka, hana kare prema dhan. The holy name of Lord Ram certainly gives liberation, but the holy name of Krishna transports one to the other side of the ocean of nescience and at last gives one ecstatic love of Krishna. Chaitanya Charitamritában az áll, hogy az Úr Ráma szent neve kétségtelenül megadja a felszabadulást, Krishna szent neve azonban a tudatlanság óceánjának túlsó partjára viszi át az embert, és végül a Krishna iránti extatikus szeretettel ajándékozza meg. So the name of Lord Ram gives liberation. Tehát az Úr Ráma neve az felszabadulást ad. The only name Krishna gives prema. De Krishna szent neve prémát ad. Now, if you chant Ram to mean Krishna, then it gives prema. De amikor a Rámát úgy énekled, hogy az Krishnát jelenti, akkor az is prémát ad. If you chant Rama to mean Lord Ramachandra, you get liberation. Amikor a Rámát úgy énekled, hogy az Úr Rámachandrát érted alatt, akkor felszabadulás It's van. a very good example of how your consciousness and the purpose by which you are chanting will determine a different result. Itt ez egy nagyon jó példa arra, hogy a tudatod és a cél, amiért dzsapázol, meg fogja határozni az eredményt. It's the same name, Ugyanaz a név. but depending on the consciousness with which you're chanting, De attól függően, hogy milyen tudatban énekelsz, similarly, here we're hearing that name of Lord Ramachandra is equivalent to 1,000 names of Vishnu. hasonló módon itt halljuk, hogy az Úr Rámachandra neve egyenlő az Úr Vishnu 1000 nevével. Then elsewhere it says that one name of Krishna equals 3 names of Lord Ram. Máshol azt olvassuk, hogy Krishna egy neve egyenlő Ráma 3 nevével. But in the Bhagavatam, we hear this word Vishnu referring to Krishna. De a Bhagavatamban halljuk azt a nevet, hogy Vishnu, és ez Krishnára utal. Vikriditam brajavadhubir idam cha Vishnu. Now here, Vishnu, he's talking about the rasa dance, and Shukadev Goswami is calling him Vishnu. Itt a rásza táncról van szó, és Sukadev Goswami Vishnunak hívja őt. So now another meaning of Vishnu is actually here, in which case, yes, you get the highest benefit. És itt Vishnunak ez a neve a legnagyobb áldást tudja adni. So, evam vratas svapriyanama kritya. What do you have in mind when you're chanting that name? Vagyis, hogy mi van az elmédben, amikor ezt a nevet mondod? Mire And gondolsz? who do you have in mind? Kire gondolsz? The result will vary. Ettől függően más lesz az eredmény. So that's why you notice we are in the Krishna consciousness movement. Ezért észrevettétek, hogy mi a Krishna tudatos mozgalomban The vagyunk. whole idea to get to Krishna depends on our consciousness. Az, hogy megkapjuk Krishnát, ez az egész elképzelés, ez a tudatunkon múlik. And our consciousness is directed by what we know. És a tudatunkat pedig az irányítja, amit tudunk. So no, the holy names are not all the same. Tehát nem, a szent nevek nem mind egyenlőek, But yes, they're all transcendental. de mindegyik transzcendentális. Okay, now, Chaitanya Mahaprabhu says Nija Sarva Shaktis. És most Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy Nija Sarva Shaktis. All kinds of personal potencies are invested in the name. Mindenféle saját energián benne van a névben. Now this is very interesting. Ez nagyon érdekes. Is this true? Ez igaz? At least in the way that it sounds. Legalább úgy, ahogy hangzik. It sounds like Krishna empowered his names at some particular point. Úgy hangzik, mint hogyha Krishna egy bizonyos időben felhatalmazta volna a neveit.
according to the verse, it sounds like what Krishna decided, I'm going to spread my names throughout the universe, so I'm going to empower them. Úgy hangzik, mint hogyha Krishna azt mondaná, hogy el fogom a nevemet terjeszteni az univerzumban, úgyhogy felhatalmazom. In other words, not in the context of are they empowered, but were they empowered at some particular point in time. Tehát nem abban a kontextusban, hogy fel vannak hatalmazva, hanem hogy fel lettek-e hatalmazva egy bizonyos időben. Okay, put those who think Krishna's names were empowered, raise your hands. Tehát ki az, aki azt gondolja, hogy Krishna nevei fel lettek hatalmazva? Okay, we have only one person. Csak And egy who személy. thinks Krishna's names were not empowered? És ki az, aki azt gondolja, hogy Krishna nevei nem lettek felhatalmazva? Okay, we've got a lot of people in between here. Sokan vannak a kettő között. But anyway, we got a majority that yes, Krishna's names were not empowered. Tehát a többség azt gondolja, hogy igen, Krishna nevei nem lettek felhatalmazva. Because Krishna's names are eternal. Mert Krishna nevei örökkévalóak. Krishna is eternal. Krishna örök. The potencies are eternally there. A potencia örökké ott van. So yes, they're empowered in the sense that the power is there, but they're not empowered in the sense that at some point in time, they became empowered. Tehát fel vannak hatalmazva, de ez nem azt jelenti, hogy valamikor az időben fel lettek hatalmazva. So the question really comes, well then why? Why does he say this? Tehát akkor felmerül a kérdés, hogy miért mondja ezt. And there's the translation. He says, you have empowered your holy names. A fordítás azt mondja, hogy fel lettek In hatalmazva other a words, szent that nevek. you're investing power. Vagyis, hogy te belehelyezed a hatalmad. And the answer is just to really make clear, to clarify that there's a difference between the names of Krishna and the names of living entities and ordinary things. És a válasz az, hogy csak azért, hogy megkülönböztessek Krishna neveit és az élőlények és a közönséges dolgok neveit. That while this lectern, as we pointed out, is in one sense a name for Krishna, Mint ahogy rámutattunk arra, hogy ez a leckeadóasztal Krishnának a neve, this name does not give prema. ez a név nem ad prémát, It doesn't give liberation. nem ad felszabadulást. So, of course, if you go into it in a very deep way, but you know, we don't see acharyas chanting lectern, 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 and so on. Persze, ha nagyon mélyen belemennél, de nem látjuk, hogy az ácsárják így recitálnánk, hogy Just like people say, oh, you can just chant Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola. Igen, olyan, mint hogyha recitálnánk azt, hogy Coca-Cola, Coca-Cola. And it's interesting from the point that generally we accept everything on face value as it's presented. És érdekes, általában a dolgokat úgy fogadjuk el, ahogy látszanak. But now, Nija Sarva Shakti, but Nija Sarva Shakti Tatrapita, and I'm on page 10, phenomenally, unbelievably we're on time and so on. És a 10. oldalnál tartok, és hihetetlen, hogy időben vagyunk. So, let me just get back to where we were. Yeah. But to accept this, that it's being empowered, runs against everything that we've read. It runs against Siddhanta. De ez a felhatalmazás, minden, amit olvastunk, ez ellene megy a Siddhantának. Therefore, you have to look for another meaning. Ezért egy másik jelentést kell találnunk. Name isn't empowered, it's eternally empowered. A név nincs felhatalmazva, örökké felhatalmazott. Eternally is equal to Krishna.
örökké egyenlő Krisnával. Okay, I'm going to need a glass of water. Oh, here it is. Okay, fantastic. So, the holy name is full of power. I don't want to use the word empowered. It's full of power. It's unlimited. Tehát a szent név az teli van hatalommal, nem használom ezt a szót, hogy felhatalmazott. It has inconceivable potencies. Felfoghatatlan potenciái vannak. And the holy name has in it something that we all taste, which is sweetness. A szent névben van az, amit mindannyian megízlelünk, ami az édesség. And it is also compassionate. És ugyanakkor könyörületes is. Because if it is not compassionate, we're not going to get love. Mert ha nem lenne könyörületes, akkor nem kapnánk meg a szeretetet. Like Krishna, it is also compassionate. Tehát ahogy Krishna, úgy ő is könyörületes. So anyway, conclude on that question. We want to distinguish and make very clear what Krishna's names are and names of other living entities and ordinary things. Tehát csak, hogy befejezzük ezt a kérdést, ennek a kérdésnek a megválaszolását, meg kell különböztetnünk, hogy mik azok a dolgok, amik Krishna nevei, és mik azok, amik közönséges dolgokat jelölnek. And therefore we're emphasizing this thing, the tatrapita niyamitasvara, that is empowered. Ezért hangsúlyozzuk ezt a dolgot, hogy fel van hatalmazva. And there's another question. Van egy másik kérdés is. And that is there absolutely no difference between Krishna and his name? Hogy mondhatjuk-e azt, hogy abszolút nincs különbség Krishna és a neve között? Okay, that's another question to the audience. Ez egy újabb kérdés a közönségnek. Who says there's absolutely no difference? Ki mondja, hogy abszolút nincs különbség? Okay. Who says there is a difference between Krishna and his name? Ki mondja, hogy van különbség Krishna és a nevei között? Okay, we're sort of split, half and half. Fele-fele. So, Rupa Goswami in his Namastaka. Rupa Goswami a Námástakában. This is this well-known verse. Ez egy nagyon híres vers. That I don't know. Amit én nem tudok. Vacham vachakam iti udeti bhavato nama svarupadvayam purvasmat parameva hanta karunam tatrapi janimahe yastasmin vihitaparadha nivaha prani samantad bhavet ashrenedam pashya sopihi sadanandam buddho majati. Now you know why I don't know it. Most már tudjátok, hogy miért nem tudom. Hosszú vers. There's so many wonderful verses to know. You really need to be a Shrutidara. Olyan sok csodálatos vers van, amit tudhatnánk, igazi Shrutidarának kellene lenni. And that should be, hopefully, our successive generations, children can just memorize. It's such an advantage if you can just immediately memorize everything. És remélhetőleg a következő generációk, a gyerekek majd fogják tudni ezt csinálni. Olyan nagy előny, amikor mindent meg tudnak jegyezni gyorsan. Of course, you can have everything. Everything's available on computer. És persze minden elérhető a számítógépen. But the difference between the computer and your brain is you have to know where to find this. És a különbség a komputer és az agyad között az, hogy tudnod kell, hogy hol keresd. You're not looking through files when you try and remember something. Amikor emlékezni próbálsz valamire, akkor nem nézegetsz fájlokat. Then Krishna just pops it in. Krishna csak így bedobja. Or nothing pops. Vagy nem jön semmi. So, yes, translation. Fordítás. O holy name, you are manifest in two forms. The Supreme Person described by the holy name and the sound vibration of the holy name. We know that the second form is more merciful than the first. Even a person who commits many offenses to the first form may become always plunged into an ocean of bliss by serving the second with his voice. Ó szent név, két formában nyilvánulsz meg, mint a legfelsőbb személy, akit a szent név ír le, és mint a szent név hangvibrációja.
Tudjuk, hogy a második formád kegyesebb, mint az első. Még egy olyan személy is, aki sok sértést követel az első forma ellen, mindig elmerülhet a boldogság óceánjába, hogyha a második formát szolgálja a hangjával. So what this is saying is that, yes, two forms, Krishna and Krishna's names. Tehát itt azt mondja, hogy van Krishna és Krishna neve, ez a két forma. But Krishna doesn't forgive offenses very easily. De Krishna nem bocsátja meg könnyen a sértéseket. But Krishna's name does. De Krishna neve igen. Although we're struggling with that. Habár küzdünk vele. And therefore actually the holy name of Krishna is more merciful than Krishna. És ezért Krishna neve kegyesebb, mint maga Krishna. So in that sense, the holy name is sweeter than Krishna, it's kinder than Krishna. Ebben az értelemben Krishna neve édesebb, mint Krishna, és kedvesebb, mint Krishna. More forgiving than Krishna. Megbocsájtóbb, mint Krishna. The context here is very interesting. It's something that acharyas bring up. A kontextus itt nagyon érdekes, és ez egy dolog, amit az ácsáryák előhoznak. Bhaktivinoda Thakur very often. Bhaktivinoda Thakur nagyon gyakran beszél róla. We're often talking about Krishna and Krishna's name. Mi gyakran beszélünk Krishnáról és Krishna nevéről. Here, if you noticed, if you could pick up the translation, it's just the opposite. Itt, hogyha észreveszitek, pont a fordítottja van. O holy name, you have two forms. Ó, szent név, neked két formád van. One is the transcendental vibration, and the other one is this form of Krishna that you manifest. Az egyik a transzcendentális vibráció, a második pedig ez a Krishna forma, amit In other words, megnyilvánítasz. you don't say Krishna and Krishna's name, Vagyis nem azt mondja, hogy Krishna és Krishna neve, you say the name and its form. hanem azt mondja, hogy a név és annak a formája. And acharyas do this a lot. When they become overwhelmed with the ecstasy of the name, then the deity is just an expansion of the name. És az ácsáryák ezt sokat csinálják, hogy amikor elmerülnek a név extázisában, akkor azt mondják, hogy a murti az igazából a névnek a kiterjedése. Or that Krishna's form is just the form manifestation of the vibration of the name. Vagy azt mondják, hogy Krishnának a formája csupán a forma megnyilvánulása a hangvibrációjának a névnek. And it's perfectly correct because, you know, if you remember in chemistry, it's called a reversible equation. És ez tökéletesen helyes, mert a kémiából emlékeztek rá, hogy vannak a megfordítható egyenletek. So Krishna has Krishna's name, Krishnának van Krishna neve, and the name has Krishna's form. és a névnek van a Krishna formája. They're the same. Ugyanazok. So I mentioned last time the story of Ganesh and the race around the universe. Múltkor említettem Ganésának a történetét és a versenyfutást az univerzum körül. I won't elaborate any further on that. Ezt nem fogom most jobban kifejteni. Bhagavatam gives us multiple examples of the merciful nature of the name. A Bhagavatam több példát hoz az Úr nevének a kegyes természetére. Ajamil. Ott van Ajamil. And that is where the Nam Mahima, a dedicated portion of the Bhagavatam solely to the names of the Lord. A Bhagavatamnak ez a része kifejezetten a Szentnév dicsőségének van szentelve. And how Ajamil was just saved just by once, unconsciously, inoffensively saying the name of Narayan. És ez azt mutatja meg, hogy Ajamil hogyan ejtette ki Narayan nevét, anélkül, hogy tudatos lett volna, vagy sértést követett volna el. I think in 1976 we were in Vrindavan. 1976-ban Vrindavanban voltunk. And Prabhupada was giving a talk on this Ajamil Shiksha. És Prabhupád az Ajamil Siksáról tartott előadást. And devotees would chant the Sanskrit, and then Prabhupada had one devotee who was usually read the purport.
És akkor a bakták énekelték a szanszkritot, és akkor volt egy bakta, akivel Prabhupád általában felolvastatta a magyarázatot. And there in the purport, either in the purport or the translation, it said that, and Ajamil chanted out the name Narayan, Narayan, Narayan. És akkor eljutott odáig a magyarázat, hogy Ajamil énekelte a neveket, Nárayana, Nárayana, Nárayana. And Prabhupada stopped him. És Prabhupád I said, megállította. no, that's wrong. Mondta, hogy ez nem jó. He said he only said it once. He didn't say it 3 times. Csak egyszer mondta, nem 3-szor mondta. And it's important because we're just talking about just once saying it. És ez fontos, mert itt arról van szó, hogy csak egyszer mondta ki. Not emphasizing Sankirtan, we're just emphasizing the potency of one name of the Lord. Nem a szankirtant hangsúlyozza, hanem az Úr egy nevének a potenciáját. So, without offense, although he hadn't the faintest, he was calling for his son. Tehát sértés nélkül mondta, de ő a fiát hívta. Then he said Narayan, and immediately Vishnudutas appeared. Azt mondta, hogy Nárayan, és azonnal megjelentek a Vishnuduták. And they gave him an opportunity to resume the spiritual life that he gave up when he was a young man. És ők lehetőséget adtak neki arra, hogy folytassa a lelki életet, amit fiatalon élt. And then he went to Haridwar. Aztán elment Hardwarba. And he continued that Sankirtan. És ott folytatta a szankirtant. I was thinking, I just once say the name of Narayan, and I got such extraordinary blessing. What happens if I constantly chant? Azt gondolta, hogy ha csak egyszer kiejtem Nárayan a nevét, és ilyen csodálatos áldást kapok, mi fog történni, hogyha állandóan mondom? So Ajamil may have known from his studies earlier, Tehát Ajamil a korábbi tanulmányaiból tudta, but he was also listening to the exchange between the Jamadutas and the Vishnudutas. de hallgatta a Jamaduták és a Vishnuduták közötti párbeszédet is. And the Yamadutas are giving all kinds of dharmic reasons why he should be taken to hell. És a Jamaduták mindenféle dharmikus okot fölhoztak, hogy miért kellene elvinniük őt. And Vishnudutas are saying how irreligious these people are. És a Vishnuduták pedig mondták, hogy hát milyen vallástalan emberek ezek. This man has said once the name of the Lord, therefore there's no question of sin. Úgyhogy szóba se jöhet a bűn. And then by that pure Nam Sankirtan, then he went to Vaikuntha. És a tiszta náma szankirtan által elment Vaikuntára. Same Vaikuntha Dutas. Ugyanazok a Vaikunta duták. Bharat Maharaj, he was chanting Gayatri mantra, Bharat Maharaj a Gayatri mantrát énekelte, which are also Krishna's names, ami szintén Krishna neve. Om Bhurbhuva Swa, and so on. Ezek. So, when he became a deer, he remembered his past life. Amikor ősz lett, akkor emlékezett a múlt életére. The Prabhupada said this was on the strength of his devotion. És Prabhupád mondta, hogy ez az odaadásának, az erejének volt It's a very köszönhető. rare thing that you get into an animal body and you remember your last life. Nagyon ritka dolog, hogy valaki állati testbe kerül és emlékszik az előző So életére. by the mercy of the holy names Tehát a szent név kegyéből, that he was chanting, amit énekelt, and those weren't direct names or indirect names, és ezek nem közvetlen nevek voltak, hanem közvetett he nevek, could actually, the deer remembered who he was. az ősz emlékezett arra, hogy kicsoda ő. And so of course he didn't associate, and he had enough, he had bhakti within him. És persze volt benne elég bhakti, He didn't associate with other deer. nem társult más őzekkel, It's one to stay away from material life. távol akart maradni az anyagi élettől, And he would just stay where sadhus were. és csak ott maradt, ahol száduk voltak, And he would just listen to them. és őket hallgatta. And it says in Bhagavatam, and he waited until the time of his death. És Bhagavatam mondja, hogy csak várta, amíg eljött a halál pillanata. God said he knew, now I will be able to continue in a human body. És akkor tudta, hogy akkor most majd folytathatom egy emberi testben. So then he became Jad Bharat. És akkor így lett Jada Bharat. Niyamita smarane nakala. There are no hard and fast rules for remembering the names. A nevekre való emlékezésnek nincsenek nehéz vagy szigorú szabályai. There are countless verses that describe the unfettered potency of the holy name.
Számtalan vers beszél a szent név, unfettered means, unfettered, not tied down, not restricted. ami a szent név nem korlátozott hatalmáról beszél. Usually religious activities, spiritual activities are dependent on many criteria. Általában a vallásos cselekedetek, lelki cselekedetek sok kritérium van hozzájuk. Place, Hely, time, idő, other circumstances, más körülmények, purification, tisztulás, and so on. stb. So, for chanting Gayatri mantra, Inkább tisztaság, és mint például a Gayatri mantra éneklésénél. you're supposed to do it at certain times of day. Megvan, hogy a napban mikor kell csinálni. Because you can do it at any time of day, Persze but lehet bármikor, you're supposed to do it at certain times of day. de bizonyos időpontokban kell You're supposed to be csinálni. clean. Tisztának kell lenni You should have hozzá, bathed. fürödni kell. In principle, supposed to have fresh clothes on. Az elv az, hogy tiszta ruhában legyen az ember Of hozzá. course, that doesn't work for us. Persze ez nekünk nem működik. In Indian culture, it would mean that a Brahmin goes down to the river. Az indiai kultúrában ez azt jelenteni, hogy lemegy a brahmana a He folyóhoz, goes in the river lemegy and a washes his folyóba, clothes, kimossa a ruháját, puts them out to dry. kiteszi száradni, Well, generally, they would chant Gayatri in the water. és általában a vízben mondják a Gayatrit. But in any case, even if he bathed, by the time he came out, his clothes were dry. De még ha meg is fürdött, és utána kijött, mire kijött, a ruhája megszáradt. So fresh clothes means the same clothes, it's just that you wash them 3 times a day. Friss ruha az azt jelentette, hogy ugyanazt a ruhát vette fel, csak naponta 3-szor kimosta. Here, it's not so easy to do that. Itt ezt nem olyan könnyű csinálni. Things don't dry so fast in the winter. Télen nem száradnak meg olyan gyorsan a dolgok. And there's conditions. És vannak feltételek. You want to worship Radha Sham, you have to get initiated. Ha Radha Shamot akarod imádni, ahhoz avatást kell kapnod. You don't have to get initiated to chant Hare Krishna. Avatást kell kapnod ahhoz, hogy énekeld a Hare We all Krishnát. chanted Hare Krishna for who knows how long before we became initiated. Mindannyian énekeltük a Hare Krishnát, ki tudja milyen hosszú ideig, mielőtt avatást kaptunk Whether volna. we're clean or not, or our clothes are, and anywhere, at any time of day, it doesn't matter. És akár tiszták voltunk, akár nem, ilyen ruhánk volt, vagy olyan, vagy milyen napszak volt, nem számított. Now, the sort of implication or the misunderstanding could be is that because there's no rules, Tehát itt a félreértés az lehet, hogy mivel nincsenek szabályok, so niyamita smarane nakala. Here, Lord Chaitanya just mentioning one thing, kala, which is time. az egyik dolog, amit az Úr Chaitanya említ, az a kála, az idő. Niyama. Niyama means rules. Niyama azt jelenti, hogy szabály. Niyama. So, but he says there's no rules. We think, well, maybe this is some kind of lower level thing. Azt gondoljuk, hogy ha nincsenek szabályok, akkor ez biztos egy ilyen alacsonyabb rendű Maybe dolog. it's not so potent. Lehet, hogy nem olyan nagy a potenciál. That's why it's like, it's for kids. It's like, you let, you don't give kids many rules in the beginning. You're just happy if they don't kill each other. Ez gyerekeknek van, hogy a gyerekeknek nem adunk sok szabályt eleinte, csak örülünk, ha nem ölik meg egymást. So, but as you grow up, then there are more and more expectations of you, and there are more rules that you're meant to follow. De ahogy felnősz, akkor egyre több elvárás van veled szemben, és egyre több szabályt kell követned. And that's why very often Vedic scholars and Gyanis and yogis say that, well, bhakti is very good, but it's for sort of real beginners. Ezért van, hogy védikus tudósok néha azt mondják, hogy hát a bhakti az igazából így a kezdőknek And való. this is one of the reasons. És ez az egyik oka. Well, you guys don't, you just bump into someone on the street and you tell them to chant Hare Krishna. You may be completely drunk. Belebotlasz valakiben az utcába, és mondhatod neki, hogy énekelje a Hare Krishnát, lehet, What hogy kind of teljesen religious részeg. principle is that? Ez milyen vallásos elv? So, but that is the topmost religious principle. De ez a legmagasabb rendű vallásos elv. And that's something that they have a really hard time in understanding. És ez egy olyan dolog, amit igazából nehezen értenek meg. All right, we're back to here.
Vedanta Sutra. Visszatérünk ide a Vedanta Sutrához. All Gyanis, yogis, everyone has to accept this. Ezt minden gyáninak, joginak el kell fogadnia. Otherwise, it's not even worth talking to them. Máskülönben nincs értelme beszélni velük. So, but this says, Tattva Brahma Jignasa, now is the time to inquire about Brahman. Ez azt mondja, hogy a Tattva Brahma Jignasa, hogy most itt van az ideje, hogy tudakozódj a Brahmannal kapcsolatban. And the whole book is about Brahman. És az egész könyv a Brahmanról szól. And it ends anavriti shabdat. És úgy végződik, hogy omanavriti By shabdat. sound you will be liberated. Hogy a hang által fogsz In other felszabadulni. words, your whole pursuit of Brahman and all of your rituals and activities and everything that you're performing ends in this. Tehát a Brahman utáni kutatásod és minden rituál és cselekedeted ebben végződik. In sound. A hangban. And the ultimate sound is Krishna. És a végső hang az Krishna. So how do we know? Well, that's because here is the Bhasyanam Brahma Sutranam that explains to us what Shabda means. Honnan tudjuk? Mert itt van a Brahma Sutra magyarázata, ami elmagyarázza, hogy mit jelent a Shabda. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Right in the very beginning, we understand that actually Shabda means Krishna's names. Rögtön az elején már megértjük, hogy a Shabda azt jelenti, hogy Krishna neve. And that's what it begins with. Ezzel kezdődik. And in the end it becomes, it's further clarification if you haven't gotten the message by now. És aztán a végén tisztázza, hogy ha esetleg eddig nem ment volna át az üzenet. Nama Sankirtanam Yasya. So Nama Sankirtanam, yes, here is Sarva Papa Pranashanam. So by Nam Sankirtan, by the Sankirtan of the names of the Lord, this is what Brahman is about. This is what spiritual life is about. Tehát ez a Náma Sankirtan, erről szól a Brahman, és erről szól a lelki élet. So once you chant Hare Krishna, you fulfilled all of the Vedic injunctions. Ha már egyszer énekled a Hare Krishnát, akkor már minden védikus előírást követsz. And therefore it is actually superior. Ezért ez magasabb rendű. Now that said, Prabhupada would often say, but that doesn't mean that we should not have knowledge. De Prabhupada azt is mondja, hogy ez nem jelenti azt, hogy ne legyen tudásunk. Especially in preaching. Főleg a prédikáláshoz. Especially in preaching, for instance, in India. Főleg, ha valaki Indiában prédikál. Scholastic circles. Tudósok körében. But actually the world today is getting more and more aware of Indian culture and philosophy. A világ manapság egyre tudatosabb az indiai kultúráról és filozófiáról. Sometimes you just can't get away with very simple arguments like we used to do 40-50 years ago. Néha nem lehet megúszni nagyon egyszerű érvekkel, mint ahogy ezt meg tudtuk úszni 40-50 éve. So, here we have this statement that yes, there's no hard and fast rules. Tehát itt van ez a kijelentés, hogy nincsenek nehéz vagy szigorú szabályok. But nonetheless, we started off that there are 10 offenses to avoid. De kezdtük azzal, hogy 10 sértést el kell kerülni. And there are other things in relationship to what makes chanting conducive for us. És vannak más dolgok, amik által az éneklés kedvezővé válik a számunkra. Makes no difference to the holy name. A szent név szempontjából nincs jelentősége. It makes a difference to us. De a mi szempontunkból van jelentősége. For instance, if you sit like in a half lotus position or full lotus, half lotus position, you can easily fall asleep. Hogyha fél lótuszülésből ülsz, vagy lótuszülésből ülsz, fél lótuszülésben könnyű elaludni. Full lotus position, unlikely. Teljes lótuszülésben valószínűtlen. Unless you happen to be a yogi. Ha csak nem egy jogi vagy. They fall asleep anywhere. Ők bárhol el tudnak aludni. But if you're on your knees, de ha térdeiden vagy, with a straight back, egyenes háttal, then that's much more conducive. Az sokkal jobban segít. Chanting Hare Krishna is not dependent on whether you're on your knees or full lotus or half lotus or you're standing on your head. A szent név éneklése nem függ attól, hogy a térdeden vagy fél lótuszülésben, vagy lótuszülésben, vagy fejen állsz. But conditions are beneficial for us. De bizonyos körülmények kedveznek nekünk. So that we can chant properly. Hogy megfelelően tudjunk énekelni.
Here he says, niyama smaranakala. Now smarane means to remember. Itt a smarani azt jelenti, hogy emlékezni. And here remembering Krishna's name is a little different than what we're doing. Tehát itt a Krishna neveire való emlékezés egy kicsit más, mint amit mi csinálunk. We're doing Nam Sankirtan, we're chanting Krishna's name out loud. Mi Náma Sankirtan csinálunk, vagyis hangosan énekeljük Krishna neveit. There are different ways of relating to the holy name. Vannak különböző módok, ahogy viszonyulhatunk a Szent You can névhez. repeat the holy name. Lehet ismételni, You can glorify the holy name. dicsőíteni, You can remember the holy name. lehet emlékezni a Szent névre. When devotees chant Gayatri, that's what they're doing. Amikor a bakták a Gayatrit mondják, akkor ezt teszik. Remembering means silently chanting within your mind. Emlékezés azt jelenti, hogy némán recitálni az elmédben. Jiva Goswami doesn't recommend it. Jiva Goswami nem javasolja. Or rather, he says, and he proves that Bhagavatam says it is superior to chant aloud. Vagyis inkább azt bizonyítja, hogy a Bhagavatam azt mondja, hogy kedvezőbb hangosan énekelni. Because that way you benefit others and yourself. Mert az másoknak is a hasznára válik, és neked And is a you hasznodra engage válik. more senses. És több érzéket foglalsz le. So our senses tend to drag us away. Az érzékeink hajlamosak arra, hogy így eltereljenek So the more bennünket. senses that we actually tie down to the holy name, the better we are. Minél több érzéket kötünk a Szent névhez, annál jobb. So our tongue, our ears, our mind. A nyelvünket, a fülünket, az elménket. Even Gorkashodas Babaji told one of his followers to just look at the Maha Mantra. Gorkisora Babaji mondta az egyik követőjének, hogy csak nézd a Maha mantrát. So to just be hearing, you have to be quite self-controlled. Tehát ahhoz, hogy tudjál csak hallani, ahhoz elég önkontrolláltnak kell lenni. So, but the other aspect of this remembrance indicates that ultimately chanting Hare Krishna out aloud results in remembrance of Krishna. De itt az emlékezéssel kapcsolatban egy másik dolog az, hogy ha hangosan énekelünk, akkor ez ahhoz is vezet, hogy emlékezünk Krishnára. So, months back we were at then Rupa Yuktanam, Guna Rupa Yuktanam, Lila Yuktanam, Rasitanam. So, and these are names in which a devotee is absorbed in smarana. Hónapokkal ezelőtt beszéltünk ezekről a különféle nevekről, amelyekben a bakta elmerül a smaranam során. Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam. These are the three primary activities of devotional service. Ez a három, a Shravanam, Kirtanam, Smaranam, az odaadó szolgálat elsődleges tevékenysége. And we need to be able to progress in that way to actually have a purified heart so that we can actually be fully absorbed. És tudnunk kell úgy fejlődni, hogy úgy megtisztuljunk, hogy teljesen el tudjunk merülni. That it's not a battle with the mind, chanting Hare Krishna, Hogy a Hare Krishna éneklése nem egy harc az elmével, but it's something that's facilitated by our mind. hanem valami, amit segít az elme. And this is what Krishna says, the bandhur atmatmanasyasya jenat maivatmanajita. So he who's your enemy, your mind, you can make him your friend. És ezt mondja Krishna, hogy őt, aki az ellenséged, az elme, őt teheted a barátoddá. And then etadrishi tava kripa bhagavan mamapi durdaiva midrisham mihajani nanuraga. And now we come towards the end. És most a vége felé közeledünk. Miraculously almost on time. Csodálatos módon szinte időben vagyunk. And finishing. És befejezzük. My Lord, although you bestow such mercy upon the fallen conditioned souls by liberally teaching your holy name, I'm so unfortunate that I commit offenses while chanting the holy name, and therefore I do not achieve attachment for chanting. Drága Uram, noha olyan kegyes vagy az elesett feltételekhez kötött lelkekhez, hogy nagylelkűen megtanítod őket szent neveidre,
Én oly szerencsétlen vagyok, hogy sértéseket követek el a szentnév éneklése közben, és így nem ébredhet bennem ragaszkodás az éneklés iránt. Yes. So, what is it that's obstructing the effects of the holy name? Tehát mi az, ami akadályozza a szentnév hatását? Anyway, you all know you hear this word too often. Mindannyian tudjátok, túl gyakran halljátok ezt a szót. Offenses. Sértések. And we spoke about the 10 offenses. Beszéltünk a 10 sértésről. Palena parichiyate. You can judge a thing by its result. Egy dolgot az eredménye alapján tudsz megítélni. Now here Chaitanya Mahaprabhu is saying, now anuraga, this should be the result. Most itt Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy ennek az anurágának kell lenni az eredménynek. So, and if it's not there, then this becomes our real obstacle or problem. És ha nincs ott, akkor ez az igazi akadály vagy probléma. In Chaitanya Charitamrita, and there's a series of verses, I'll just go through them, I don't have time to go through them in detail. A Chaitanya Charitamritában van egy sor vers, amit el fogunk olvasni, nincs idő arra, hogy részletesen beszéljek róluk. But Kaviraj Goswami says, Eka. De Kaviraj Goswami azt mondja, hogy Eka. Eka Krishna name kare sarva papanash, premera karana bhakti karina prakash. Simply chanting the Hare Krishna Maha Mantra once. Actually, it's just Krishna Nam. Chanting Krishna's name once. Not even the whole mantra, just one name. Without offense. Vanquishes all sinful activities. Thus, pure devotional service, which is the cause of love of God, becomes manifest. Minden bűnös tett megsemmisül csupán attól, hogy sértések nélkül énekeljük a Hare Krishna Maha Mantrát, csak egyszer, és nem is, hogy az egész Hare Krishna mantrát, csak Krishna náma, Krishna nevét, és így megnyilvánul a tiszta odaadó szolgálat, amely az Isten iránti szeretet oka. So this is an oft-cited verse by all Gaudiya Sampradayas. Ezt a verset minden Gaudiya Sampradájában gyakran idézik. Only once. Csak egyszer. And then all past impurities become free, destroyed. És akkor megsemmisül minden múltbeli bűnös tett. And one comes to this platform, but when Prabhupada here says pure devotional service, means pure chanting. És az ember eléri, hogy Prabhupada mondja, a tiszta odaadó szolgálat szintje azt jelenti, hogy a tiszta éneklés. And pure chanting results in love of God. És a tiszta éneklés eredménye az Isten szeretet. So here I'm just reading part of the purport. Itt elolvasok egy részt a magyarázatból. If one always chants the holy name of Krishna, gradually one is freed from all reactions to sinful life, provided he chants offenselessly and does not commit more sinful activities on the strength of chanting the Hare Krishna mantra. In this way, one is purified and his devotional service causes the arousal of his dormant love of God. Ha valaki mindig Krishna szent nevét énekli, lassanként megszabadul a bűnös élet valamennyi visszahatásától, feltéve, hogy sértés nélkül mantrázik, és nem követel több bűnös tettet a Hare Krishna mantra éneklésének erejében bízva. Így módon megtisztul, és odaadó szolgálata hatására felébred benne a szunnyadó Isten szeretet. Then he continues, what happens when loving service is awakened? És aztán folytatja, hogy mi történik, amikor felébred a szerető odaadó szolgálat. Different transformations manifest in the body. A testben különböző változások jelennek meg. Perspiration, trembling, throbbing of the heart, faltering of the voice, and so on. Verejtékezés, remegés, szívdovodás, elcsuklik a hang, és így tovább. So, and in this way, one's material existence is brought to an end. És így módon az ember anyagi léte véget ér. Means all past karma, everything gets burnt up. Minden múltbeli karma elég. And one simultaneously receives love of God. És az ember ezzel egyidejileg eléri az Isten szeretetet. The holy name of Krishna is so powerful that by chanting even one name, one very easily achieves these transcendental riches.
Krishna szent nevének olyan hatalma van, hogy csupán egyetlen név kimondásával is nagyon könnyen szert tehetünk e transzcendentális kincsekre. So Kaviraj Goswami here has described the potency of the holy name. Kaviraj Goswami itt a szent név hatalmáról beszél. Now he says, and I won't read the two verses in Bengali. Most pedig azt mondja, és a bengálit nem olvasom el. If one chants the exalted holy name of the Lord again and again, and his love for the Supreme Lord does not develop, and tears do not appear in his eyes, it is evident that because of his offenses and chanting, the seed of the holy name of Krishna does not sprout. Ha valaki újra és újra kimondja az Úr magasztos szent nevét, s mégsem ébred benne szeretet a legfelsőbb Úr iránt, szemei pedig nem telnek meg könnyel, bizonyos, hogy a szent név éneklése során elkövetett sértései miatt Krishna szent nevének magja nem csírázott ki benne. This sort of paraphrases Bhagavatam. Ez a Bhagavatam parafrázisa. Yarasmasaram hridayadbatedam yadgrihamanai harinamadhyayai. Same idea. Ugyanaz az elképzelés, mint ebben a And Bhagavatam-versben. here the indication seems to be that certainly we don't go, from offensive chanting to love of God just by one name. És itt ugye úgy tűnik, hogy van egy utalás arra, hogy nem tudunk a sértéssel teli dzsapázástól eljutni az Isten szeretetig pusztán egy névnek a kiejtésével. The potency of the one name can do that. Az egyetlen név képes lenne rá, But generally there's a process, which is what Srila Prabhupada referred to in the purport. de általában van egy folyamat, amire Srila Prabhupada a magyarázatban utal. And in that, if one is chanting offenselessly, even though one may be conditioned soul, És itt azt mondja, hogy ha valaki sértéssel énekel, akkor még hogyha egy feltételekhez kötött lélek he is, says one thing that will happen is tears may appear in the eyes. azt mondja, hogy az egyik dolog, ami történni fog, hogy könnyek jelennek meg a szemében. Sometimes devotees have that experience, but it's not a constant thing. Néha van ilyen tapasztalata a baktáknak, de nem egy állandó dolog. So you judge a thing by its result. Tehát egy dolgot az eredménye alapján tudsz If these megítélni. things are not there, then offenses are there. Ha nincsenek ott ezek a dolgok, akkor vannak sértések. Well, what do? Mit csináljunk? Well, two things. Két dolgot. Stop offenses, Hagyjuk abba a sértést, and I'll come to that later, és erre vissza fogok térni, and then do something else. és tegyünk még valamit. Chaitanya Nityanande Nahi Esha Bhavichar Namalaita Prema Dandavaha Ashrudhar. But if one only chants with some slight faith the holy names of Lord Chaitanya and Nityananda, very quickly he is cleansed of all offenses. Thus, as soon as he chants the Hare Krishna Mahamantra, he feels the ecstasy of the love of God. Ha azonban egy parányi hittel az Úr Chaitanya és Nityananda szent nevét énekli, nagyon gyorsan megtisztul minden sértéstől, és így, amint a Hare Krishna Mahamantrát énekli, tapasztalni fogja az Isten szeretet extázisát. Now, when this book came, I read this when I was just a bhakta after a few days. Ezt olvastam még bakta koromban, néhány napos baktaként. So, chanting rounds of the Panchatattva Mahamantra became very much in vogue at that time. És akkor nagyon divatba jött az, hogy csapázunk egy kör Panchatattva No, Mahamantrát. sometimes we would chant 16 rounds. És volt, hogy 16 kör csapáztunk belőle. And of course, when it got to Prabhupada said, okay, but make sure you're chanting 16 rounds of Hare Krishna mantra. És aztán ez a hír eljutott Prabhupádhoz, és akkor Prabhupád mondta, hogy hát jó, de mindenképpen csapázzátok a 16 kör Mahamantrát. So, we need to get the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Tehát meg kell kapnunk az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda Really need kegyét. to appeal to them. Könyörögnünk kell hozzájuk. Turn to Gaurnitai Fordulni kell Gornitájhoz. for their mercy and chant their names. És énekelni kell a nevüket. And when we chant their names, És ha az ő nevüket énekeljük, and it says here, just a little faith, csak egy kis hittel, then the offenses to the Mahamantra will get cleared away. akkor a Mahamantra elleni sértések el fognak So I think a tűnni. lot of devotees do that anyway at the end of each round. They chant Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda. And that's the idea. És azt hiszem, hogy sok bakta csinálja azt, hogy a körének a végén elmondja a Panchatattva Mahamantrát, és erről van szó. Of course,
it helps when we actually hear what we're saying. Persze segít, hogyha igazából halljuk is, amit And mondunk. it just hasn't become something mechanical. Hogy ne egy mechanikus dolog legyen. This concept of, and we're a little over, but we're closing in on the end. Picit túlfutottunk időben, de most már tényleg a végére érünk. So hang on, everybody. Tartsatok ki. Everybody's doing really good. Nagyon jók vagytok. A obvious question comes up that, well, we're talking about the holy name, how powerful the holy name is. How is it that offenses are obstructing it? Felmerül egy nagyon nyilvánvaló kérdés, hogy ha a szennév olyan hatalmas, akkor hogy lehet, hogy valami tudja akadályozni, vagy korlátozni? Then it's not so powerful. Ami nem olyan Then hatalmas. just some offenses can obstruct it. Hogy tudják sértések korlátozni a nevet? So the answer is no, and perhaps you've read this in Chaitanya Charitamrita, Harinam Chintamani. A válasz az, hogy nem, és ezt bizonyára olvassátok a Chaitanya Charitamritában, a Harinam Chintamaniban. And there you give this brilliant example of the sun. Van ez a csodálatos példa a napról. It's like now we say, well, the sun's not shining. Mint most azt mondjuk, hogy nem süt a nap. Such an egoistic thing to say. Milyen egoista dolog ezt mondani. It's just we're conditioned like that. Oh, the sun's not out today. Mint ahogy így vagyunk feltételekhez kötve, hogy azt mondjuk, hogy hát, ma nincs fenn a nap. No, the sun's out and the sun's shining. Nem, a nap fent van és ragyog. It's just not shining on us. Csak nem ránk. Because it's not giving us its mercy. Mert nem adja nekünk a kegyét. We're covered by clouds. Felhők fednek bennünket. So we're the ones who are covered Tehát mi vagyunk azok, akik be vagyunk fedve a sértések által. not the holy name. Nem a szennév. But the effect of the holy name doesn't come through. De a szennév hatása nem jön át. The sun's shining, A nap ragyog, but because of the clouds, it's just sort of faint sunlight is coming through. de a felhők miatt csak egy halvány napfény jön át. This is the analogy. És ez az analógia. And then from a very personal point of view, És személyes szempontból, nagyon személyes szempontból, the holy name is offended. a szent név meg van bántva. And it won't reveal itself to us. És ezért nem tárja fel magát nekünk. Because remember, this is Krishna. Mert emlékezzetek rá, hogy ő Krishna. And Krishna is a person. És Krishna egy személy. So we keep calling him, but we don't pay any attention to him. Egyre hívjuk, de nem figyelünk rá. So you also get offended when someone treats you like that. Te is megbántódsz, hogyha valaki így bánik So veled. he doesn't manifest his full mercy. Ezért nem nyilvánítja meg a teljes We kegyét. get some mercy. Kapunk valamennyi kegyet. And now we go on to, so what's the result? Ihajani nanuraga. And so we don't get this anurag. És akkor megyünk tovább, hogy mi az eredmény, hogy nem kapjuk meg ezt az anurágát. That love isn't arising. Nem ébred fel ez a szeretet. Just very briefly, what is this anurag? Egészen röviden, mi is ez az anurága? Anurag is a stage of love. Az anurága a szeretet egy szintje. There are technically 8 stages of prema. Technikai szempontból a prémának 8 szintje van. It starts with prema, which is the very beginning. Ami a kezdet. And then it goes to sneha, man, pranay, rag, anurag, bhav, mahabhav. Így mennek sorban. And Srila Prabhupada's looking for names to translate these two corresponding English names. Szavakat keres, hogy le tudja fordítani ezeket a szanszkrit kifejezéseket. English doesn't have equivalents for 8 different types of love. Az angolban nincsen a szeretetnek 8 What to speak megfelelő of szava. spiritual love. Nem beszélve a lelki szeretetről. So sneha is affection. A snéhát úgy nevezi, mint gyengétség. Man is abhorrence. A mánt, mint gyűlölet.
Pranay is love. A pranayát, mint szeretet. Rag is attachment. A rágát, mint ragaszkodás. But actually asakti is also attachment. Az ásakti is ragaszkodás. And then anurag is further attachment. Az anurága pedig további ragaszkodás. Bhava is ecstasy. Bhava extázis. And then now this is a different bhava than bhava that follows the conditioned state. Ez egy másik báva, mint ami a feltételekhez kötött And then there's állapotban van. mahabhava. És aztán van a And mahabhava. then there are stages in that. És aztán azon belül is vannak szintek. Anyway, it's you can see a very elevated stage of devotional development. Tehát látjuk, hogy ez egy nagyon emelkedett szintje az odaadó fejlődésnek. Why is Lord Chaitanya using this when we're talking about now someone who's practicing sadhana bhakti? Miért használja az Úr Chaitanya ezt a szót, amikor egy olyan szeméről van szó, aki a sadhana bhakti gyakorolja? It's just a general term. Ez egy általános kifejezés. Just like when Bhagavatam says that Hiranyakashipu embraced Prahlad with prema. Mint amikor a Bhagavatam azt mondja, hogy Hiranyakashipu átölelte Prahládot prémával. That was before he tried to kill him. Az azelőtt volt, hogy próbálta megölni őt. What kind of prema was that? Akkor ez miféle préma volt? But it's used in a very general sense. Egy ilyen általános értelemben van használva. Paternal affection. Szülői szeretetnek. So anurag here has its different phases. Tehát az anurágának itt megvannak a különböző fázisai. It in the beginning may just appear in its shadow form. A kezdetben csak egy árnyék formában jelenik meg. What we experience, the blissful reciprocation we experience from offenseless chanting in the conditioned stage. A gyönyörteli viszonzás, amit tapasztalunk a Szent Névtől a sértés nélküli énekléskor. And then actually comes the transcendental stage of bhava, or ecstatic devotion. Aztán jön a bhava transzcendentális szintje, vagyis az extatikus odaadás. And then prema goes on. És aztán a préma megy tovább. So, ihanurinaanuraga. So we don't have this anurag. Tehát nincs nekünk ez az anurágánk. What should we do? We have to keep chanting. Mit tegyünk? Folytatnunk kell az éneklést. Bahujanma koti. So keep chanting. That's a devotee's nishta. Ez egy baktának a nistája. Devotee's conviction. A bakta meggyőződése. I may have to stay in this material world for 1000 lifetimes. Lehet, hogy itt kell maradnom az anyagi világban 1000 életen keresztül. But I will continue to chant Hare Krishna. De folytatom a Hare Krishna éneklését. Never stop until I come to the goal of this chanting. Nem hagyom abba, amíg el nem érem az éneklés célját. And we have to really turn to Gaur-Nitai. És igazából Gaur-Nitaihoz kell fordulnunk. And both of these things we need to do with a repentant attitude. És ezt egy megbánó attitűddel kell tennünk. We have to really feel bad about the fact that we're committing offenses. És igazából fontos, hogy rossz érzésünk legyen amiatt, hogy sértéseket követünk el. If we're not, then that puts us in an even worse situation. Ha nincs, akkor még rosszabb helyzetbe kerülünk. Because repentance gives and nurtures faith. Mert a megbánás az hitet ad és hitet táplál. So and offer prayers that for forgiveness. És ajánljunk imákat, hogy megbocsájtást nyerjünk. We go on the altar, afterwards we come down, we offer prayers for forgiveness. Mikor az oltárra megyünk és lejövünk onnan, akkor utána megbocsájtó imákat Same thing, we chant Hare Krishna, we offer prayers for forgiveness. Ugyanígy mondjunk imákat Krishnának, hogy megbocsájtást nyerjünk sértésekért. And we've spoken about this Rupa Yuktanam, Lila Yuktanam, Guna Yuktanam. Beszéltünk ezekről a különböző nevekről. While offenses persist, you won't be able to chant like that. Amíg vannak sértések, addig nem fogsz tudni így énekelni. So we have to, one has to become offenseless.
Tehát meg kell válnunk a sértésektől. Smaranena kala, in order for that type of remembrance to manifest. Hogy ez a fajta emlékezés megnyilvánuljon. That type of meditation requires a purity of heart, and ehhez a fajta meditációhoz kell a szív tisztasága. You can try and force it, but you notice it doesn't stay over a period of time. It's just a mental or intellectual exercise. Próbálhatod erőltetni, de nem tudod fenntartani, csak egy ilyen mentális vagy intellektuális torna lesz. Which is not bad. Ami nem rossz. Because it's training the mind and it's purifying the heart. Mert képzi az elmét, tisztítja az elmét. But it's a different thing that when there's that anurag, when that taste is there. De egy másik dolog, mint amikor ott van ez az anurága, ott van ez az íz. No one has to tell you to eat a feast. Senkinek se kell mondania neked, hogy egyél egy lakomát. You just eat because of the taste. Csak eszel, mert ott van az íze. And that encourages to eat even more than we should be eating. És ez még arra is bátorít bennünket, hogy többet tegyünk, mint amennyit kellene. It's the same way with the holy name. Tehát ugyanez van a szent névvel. So we talk about Durdaiva Midrisham Mihajuni Nanuraga, that there are these obstructions, these things that cause us to be offensive and that obstruct us getting anurag. Tehát beszélünk ezekről az akadályokról, amik a sértések, amik akadályozzák azt, hogy elérjük ezt az anurágát. Okay, this is going to be a 1 minute whirlwind tour of what Bhaktivinoda Thakur here is explaining about these. Most egy ilyen 1 perces forgószél turnét csinálunk, hogy mit mond ezekkel kapcsolatban Bhaktivinoda Thakur. Because you can see if you get into it, then we could be here for a long time. Azért, mert hogyha nagyon belemennénk, akkor hosszú ideig itt lennénk. So Bhaktivinoda Thakur says there are 4 different types of misfortunes that we have. Tehát Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy 4 féle szerencsétlenségünk van. Weakness of heart, a szív gyengesége, offenses, sértések, material desires, anyagi vágyak, and illusion about spiritual knowledge. És illúzió a lelki tudással kapcsolatban. Okay, now start with the last one. Illusion about spiritual knowledge is of 4 types. Kezdjük az utolsót, az illúzió a lelki tudással kapcsolatban 4 fajta. Illusion about our identity. Illúzió az identitásunkkal kapcsolatban. Illusion about Krishna. Illúzió Krisnával kapcsolatban. Illusion of sadhana bhakti and prema bhakti. A sadhana bhaktival és a prema bhaktival kapcsolatban. And illusion regarding those things that are unfavorable to bhakti. És illúzió azokkal a dolgokkal kapcsolatban, hogy mi az, ami kedvezőtlen a bhaktihoz. Material desires are 4 types. Az anyagi vágyaknak 4 fajtája van. Desire for material objects. Vágy az anyagi tárgyak után. Desire for heavenly comforts. Vágy a mennyei kényelmekre. Desire for mystic power. Vágy a misztikus hatalomra. And desire for liberation. És vágy a felszabadulásra. Offenses of 4 types. A sértéseknek is 4 fajtája van. I told you this was a whirlwind tour. Mondtam, hogy ez egy ilyen forgószél turné. So, offenses to the name. Sértések a név ellen. We've talked plenty about that. Erről sokat beszéltünk. Offenses to the Lord's form. Sértések az Úr formája ellen. Offenses to the deities. Sértés a murtikkal szemben. Devotees. Bocsánat, a baktákkal szemben. And offenses to living entities. És sértés az élőlényekkel szemben. And weakness of heart is of 4 types. És a szív gyengeségének is 4 fajtája van. Attachment to objects not related to Krishna. Ragaszkodás olyan tárgyakhoz, amik nem állnak kapcsolatba Krisnával. Deceitfulness or fault finding. Csalás és hibakeresés. Enviousness. Irigység. And the desire for fame. És vágy a hírnévre. These are the obstacles. Ezek az akadályok. And just quickly. És csak gyorsan. They give rise to 6 enemies. Ezek 6 féle ellenséget idéznek elő. When these things are happening, then what's the result? Amikor ezek a dolgok történnek, mi az eredmény? Lust, Kévágy, anger, düh, greed, mohóság, illusion, illúzió, pride, büszkeség, envy. irigység. And the emergence of these 6 qualities result in 6 types of conduct. És ennek a 6 féle tulajdonságnak a megjelenése 6 féle viselkedéshez vezet.
distress, szenvedés, illusion, illúzió, hunger, éhség, thirst, szomjúság, old age, öregkor death. és halál. So in the mood of a sadhaka, Chaitanya Mahaprabhu is lamenting over all of these things. És itt szádak hangulatában Chaitanya Mahaprabhu mindezek miatt bánkódik. If we share Chaitanya Mahaprabhu's mood with humility, És hogyha mi is Chaitanya Mahaprabhu hangulatába kerülünk alázattal, Durdaivam, we become free from these Durdaivam and we acquire anurag. megszabadulunk ezektől a durdajvamoktól, és szert teszünk az anurágra. That has to be our real determination. Ez kell, hogy legyen az eltökéltségünk. And the mood is described in the next verse. És a hangulatról pedig a következő vers beszél. This humility is described in the next verse. Erről az alázatról a következő vers beszél. Next week. Jövő héten. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Shri Radha Shyamsundar ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. Hari. Just some little technical problem. Csak egy kis technikai probléma. Looks like my computer shut down on the way over here. Kikapcsolódott a számítógép idefelé jöve. But it's back. De most már menj. Okay, and we're rolling over there. Hare Krishna to everyone. Hare Krishna mindenkinek. And well, hard for me to see what's going on over there. Maybe I could move this up a little. Segítsz? Ott 1, 2, 3. Még. Oké. Azt hiszem. Okay, I got some idea. We are at a tipping point. Most egy ilyen billenő ponton vagyunk. I will explain what that's about. El fogom magyarázni, hogy mit értek ez alatt. First, let me just record just as a backup. Csak először hadd vegyem fel tartaléknak ezt. Valaki oda felrakja nekem. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Ragd fel oda. Az a cél. Okay. We're going to be moving on to verse 3 of Siksastakam. Most a 3. vers fog jönni a Siksástakával. And we could have
stayed a little longer on verse 2, but anyway, we want to move on. Lehetett volna hosszabban beszélni a második versről, de tovább megyünk. And 4, 5, 6, 7, 8, and a summary, that's 6 from now would bring us into the end of November. Még hogyha 6 lecke lesz, akkor az november végéig fog tartani. And that's good because Christmas marathon is starting anyway. És ez jó, mert aztán kezdődik a karácsonyi maraton. So, and that's the ultimate Siksastakam. És az a végső Siksastaka, Ultimate Shiksha. a végső Siksa. If you want to see what the book looks like, then we are projecting that, and you can see this is Sankalpa Kaumudi. Hogyha szeretnétek látni, hogy fog kinézni a könyv, most kivetítjük, ez lesz a Sankalpa Kaumudi. I always struggle with the name. Mindig elkeveredek a nevével, a címével. Because we went through about 4 names, and so they all sort of still sticking in my mind. Mert legalább 4 névvel próbálkoztunk, és még mindegyik a fejemben van. Still not sure this is the best name, but anyway, it's printed now. Még mindig nem vagyok biztos benne, hogy a legjobb lett, de most már így nyomtatjuk. So that's what it looks like. It's at the printers. Így fog kinézni, nyomdában van. And devotees have been putting in orders. És a bakták már küldtek megrendeléseket. Please keep those orders coming in. There's a limited number of books being printed. Kérlek, rendeljetek a továbbiakban is, korlátolt példányszámban nyomtatjuk. Of course, there's usually a limited number of books printed. Persze általában korlátolt példányszámban It's a nyomtatunk. question of how big or small the limit is. A kérdés, hogy milyen nagy vagy kicsi ez a korlát. So it's available in English, and for Hungarians, don't even ask. Angol nyelven lesz elérhető, és magyaroknak, hát ne kérdezzétek. So I sort of bounced it off Nalini Kanta, and it's a minimum year for translation. Beszéltünk róla Nalini Kantával, legalább 1 év kell a fordításhoz. And which probably means 2 years before you have it in hand. Ami valószínűleg azt jelenti, hogy legalább még 2 év, mire kézbe tudjátok venni. And you could learn English faster than that. Ennél gyorsabban meg tudtok tanulni angolul. Okay, so this week was a fantastic week for Nitya Sevas. Ez a hét egy fantasztikus hét volt Nitya Seva szempontból. We had new Nitya Sevas from Berdan Zsuzsa and Rasika Shiromani and Govinda Charan, as well as an anonymous donor. So these 3. 3 új Nitya Seva volt, Berdán Zsuzsától, Rasika Shiromanitól és Govinda Charandásztól, és egy névtelen. So thank you to all of them. Köszönet nekik. And 4 devotees completed their payments also. 4 bakta pedig befejezte a fizetést. And this week, Radhesham acquired 2 new properties. És ezen a héten Radhesham 2 új tulajdonra tett szert. One of them is quite a big building. Az egyik egy elég nagy épület, which is just behind the newly acquired Food for Life facility. ami az ételt az életért hely mögött van. That's just down the street from Budapest Temple. A budapesti templomtól az utcán nem messze. Literally down the street. Just drive down the street and you drive right into it. Csak ha egyenesen mész az utcán, neki mész. And also a smaller apartment. És egy kisebb lakást is vettünk. And yesterday I was just looking here, Veer Admin. Oh, I'm offline. I can't tell you. I was going to give you a list of all of the assets, but anyway, that's for another time.
Itt akartam nézni egy listát, de most nem férek hozzá, nincs interneten, majd legközelebb. So thank you to devotees and for also devotees who've been putting in their orders for Shuddha Bhakti Chintamani and Naparayaham. Köszönet a baktáknak, és köszönet azoknak, akik megrendelték a Shuddha Bhakti Chintamanit és a Naparayamot. And soon we should be able to also show you what the what our I don't know what the title is. What our vlog book is like. És hamarosan meg fogjuk tudni mutatni azt is, hogy milyen lesz a vlog könyv, aminek nem tudom még a címét. You know, the book that we made from the scripts of the videos. Az a könyv, amit a videók szövegeiből állítottunk össze. Okay, we're singing a new song. Egy új dalt fogunk most énekelni. And this is song 3 of Bhaktivinoda Thakur. Ez Bhaktivinoda Thakurtól a harmadik dal. Of the 8 prayers on Siksastakam. A Siksastaka 8 imához. Tune is the same. A dallam ugyanaz. But the song is different. De a dal más. Okay. And we got someone playing kartals, right? Okay. Shri Krishna Sankirtane Yadi Manasato Hara Paramaja Tane Tahi Labo Adhikara Trinadika Dina Dina Akinchana Chara Apane Mano Vishada Chadi Ahankara Vriksha Shama Shama Guna Goro Vishadana Rati Himsa Kyadi Anyu Goro Vipalana Jivana Nirvahiyani Udvigana Dive Para upakari nija Shuka pashari Hoileo Sarvagune Guni Mahashaya
pratistása Sadikoro Krishna Adhisthana Sarva Vivejani Sada Gauri Vishamana Sabe Adare Sarvada Dainya Doya Anyemana Pratishtavarajana Chari gune guni hoy Goroha kirtana Shilabaka TV Noda Kandi Bole Prabhupaya Dehena Adhikara Kabir Vivehe Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Sham, Jaya Radhe Sham, Radhe Sham, Jaya Radhe Sham. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jai Srila Prabhupada ki jai. Jayam Vishnupad Paramhansa Parivacharya Sutta Sisi Madhave Charanaravinda
Bhaktivedanta Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai. Om Vishnupad Shishimad Bhaktistanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Om Vishnupad Shishila Gaur Kishordas Babaji Maharaj Ki Jai. Satchit Ananda Bhakti Vinod Thakur Ki Jai. Vaishnav Sarvabhauma Jagannath Das Babaji Maharaj Ki Jai. Anant Koti Vaishnav Vrinda Ki Jai. Namacharya Shri Haridas Thakur Ki Jai. Shri Rup Sanatan Bhatta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhatta Saraghunath Sad Goswami Prabhu Ki Jai. Prince Ghosh Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Shri Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai. Radha Krishna Gopi Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Jai. Mathura Ramdam Ki Jai. Simapina Varibdam Ki Jai. Gangamai Jumnamai Ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai. Shri Harinam Shankirtan Ki Jai. Transcendental Kenwal Das Ki Jai. Transcendental Prasadam Das Ki Jai. Janitai Gaura Premanandi. Dicsőség bakták, dicsőség bakták, dicsőség bakták, dicsőség Sri Guru és Sri Gouranga. Jai Srila Prabhupada Ki Jai. Okay, we're going to read the translation here. Elolvassuk a fordítást. If your mind is always absorbed in chanting the glories of Lord Krishna with great care, then by that process of Shri Krishna Kirtan, you will attain transcendental qualification. Ha elméd szüntelenül, nagy figyelemmel az Úr Krishna dicsőségéről való éneklésben merül el, akkor a Shri Krishna Kirtana folyamata transzcendentális képesítéssel ruház fel. You should give up all false pride and always consider yourself to be worthless, destitute, lower and more humble than a blade of grass. Fel kell, hogy adj minden hamis büszkeséget. Magadat értéktelennek, nincstelennek, alacsonyabb rendűnek és alázatosabbnak kell látnod, mint egy fűszálat. You should practice forgiveness like that of a tree, and giving up violence towards all other living beings. You should protect and maintain them. Úgy kell gyakorolnod a megbocsájtást, ahogy egy fa teszi, és minden erőszakkal felhagyva az élőlényekkel szemben óvnod és vigyáznod kell őket. In the course of passing your life, you should never give anxiety to others, but rather do good to them while forgetting about your own happiness. Életed során sosem szabad aggodalmat okoznod másoknak. Helyette tégy mindig jót velük, sosem gondolva saját boldogságodra. When one has thus become a great soul, possessing all good qualities, one should abandon all desires for fame and honor and make one's heart humble. Mikor valaki ilyen nagy lélekké vált, kifejlesztve az összes jó tulajdonságot, fel kell adnia minden népszerűségre és elismerésre való vágyat, szívét alázatossá téve ezzel. Knowing that Lord Krishna resides within all living creatures, one should with great respect consistently show honor to all beings. Tudva, hogy az Úr Krishna ott lakik minden élőlény szívében, az embernek nagy tisztelettel kell megbecsülését kifejeznie minden élőlény számára. By possessing these four qualities, humility, mercifulness, respect towards others, and the renunciation of desires for prestige, one becomes virtuous. In such a state, you may sing the glories of the Lord. Ezen 4 tulajdonság kifejlesztésével, alázatosság, hála, tisztelet mások felé és a tekintélyre való vágyról való lemondás, az ember erényessé válik. Ilyen helyzetben képes leszel a legfelsőbb Úr dicsőségéről énekelni. Weeping Bhaktivinoda submits his prayer at the lotus feet of the Lord. O Lord, when will you give me the qualification for possessing attributes such as these? Bhaktivinoda könnyek között így imádkozik az Úr lótuszlábaihoz. Ó Uram, mikor teszel képessé arra, hogy szert tehessek ezekre a tulajdonságokra? Very wonderful description. Nagyon csodálatos leírás. And usually I start with going through the analysis of Bhaktivinoda Thakur's song. Általában azzal kezdem, hogy Bhaktivinoda Thakur dalát elemzem. This time I'm leaving that for you for a little homework.
Most ezt meghagyom nektek házi feladatként. Because it's very interesting. Mert nagyon érdekes. Bhaktivinoda Thakur starts off by saying you have to be very chanting with great care. Bhaktivinoda Thakur azzal kezdi, hogy nagy figyelemmel énekeljünk. And then you will get transcendental qualification. És akkor transzcendentális képesítést kapunk. And then, anyway, then he continues, you can read. És aztán folytatja, tudtok olvasni. And try to understand what it is that Bhaktivinoda Thakur is saying. Próbáljátok megérteni, hogy mit mond Bhaktivinoda Thakur. So not just we're singing a song. Nem csak, hogy eléneklünk egy dalt. But for instance, if any of you have composed a song, it takes a lot longer than to sing it. Hogyha valaki közületek esetleg költött már dalt, akkor tudjátok, hogy ez sokkal több időbe telik, mint elénekelni. And you start off by thinking, well, what is it that I want to say? És azzal kezded, hogy átgondolod, hogy mit is akarok mondani. And once you're very clear about what you want to say, then you start working out the language of how to say it. És amikor már világos, hogy mit akarsz mondani, akkor elkezded nyelvileg összerakni, hogy mond. And then, of course, then there's the whole poetry involved in saying it with the right meter and poetry. És aztán persze ott van a költészeti része, hogy ezt hogy mond a megfelelő versmértékben költeményként. So, with that similar approach, we should also dissect. Hasonló megközelítéssel nekünk is így ki kell elemeznünk. Literally speaking, to dissect, to analyze something and to see how it's made up. Szó szerint szét kell boncolnunk, elemeznünk kell, hogy miből is áll. What is the thinking of Bhaktivinoda Thakur? Hogyan gondolkodott Bhaktivinoda Thakur? What is the message that he wants to tell us? És mi az üzenet, amit át akar adni? Okay, I leave it with you. Ezt rátok bízom. I'm not going to be checking on anybody Nem fogom számon kérni senkitől. next week, but it's something so that Siksastakam isn't just on Sundays, but it's something that goes through the week. Nem fogom kikérdezni a jövő héten, de a Siksastakam ne csak egy vasárnapi dolog legyen, hanem a hét minden napján. Because we're chanting Hare Krishna all throughout the week. Mert a Hare Krishnát is énekeljük egész héten. At least I hope you are. Legalábbis remélem. Okay, so let's start off. We're going to just chant verse 3. Kezdjük azzal, hogy elénekeljük a harmadik verset. And we won't chant the 8 verses together for the sake of time. Most nem fogjuk mind a 8 verszakot elénekelni, hogy spóroljunk időt. And let me ask by now a familiar question. És hogy tegyem fel a már számotokra ismerős kérdést? Who knows this verse? Ki tudja ezt a verset? Now that's a lot of devotees. Ez nagyon sok bakta. That was almost everybody. Ez szinte mindenki. Okay, wonderful. Csodálatos. That's how we should, know all of Siksastakam, Így kellene tudnunk az egész Siksastakát, all of Bhagavad Gita, az egész Bhagavad Gitát, some of Srimad Bhagavatam, valamennyit a Srimad Bhagavatamból, and some of Chaitanya Charitamrita. valamennyit a Chaitanya Charitamritából. Great. Then Prabhupada would be very happy. Nagyon jó, Prabhupád nagyon örülne. Okay, but still let's chant together just to glorify this beautiful verse. De énekeljük el együtt, hogy dicsőítsük ezt a gyönyörű verset. And purify ourselves. És megtisztítsuk magunkat. We'll chant together. Trinadapi sunicena taroriva sahishnuna amanena manadena kirtaniya shadahari. It's short, it's sweet. Rövid, édes. One who thinks himself lower than grass, who is more tolerant than a tree, and who does not expect personal honor, but is always prepared to give respect to others, can very easily, always chant the holy name of the Lord. Aki csekélyebbnek tartja magát a fűszálnál, aki béketűrőbb, mint egy fa, és aki nem vár el személyes megbecsülést, ám mindig készen áll arra, hogy minden tiszteletet megadjon másoknak, annak számára nagyon könnyű, hogy szünet nélkül az Úrszer nevét énekelje. Okay, now one non-Siksastakam point. Egy nem Siksastakmához kapcsolódó dolog. That
if you're going to wear a mask, then wear it over your nose as well. Hogyha viseltek maszkot, akkor az orrotokra is tegyétek fel. Otherwise, it's sort of like Migrari program of half killing. Máskülönben ez a Mrigári program, hogy félig ölünk meg valakit. So the doesn't achieve its purpose. Nem éri el a célját. If we're going to suffer, then let's suffer for a purpose. Ha szenvedni fogunk, akkor legalább legyen célja. Although it's going to have great benefits for winter time. Habár nagy haszna lesz télen. Protects you from the cold air. Megvéd a hideg levegőtől. Although if you're wearing glasses, it's a bit of a hassle. De ha szemüveges vagy, akkor elég zavaró. Can't see where you're going because they fog up. Nem látod, hogy hova mész, mert olyan köd lesz. Okay, who knows what the tipping point is? Ki tudja, hogy mi ez a billenési pont? Okay, well, that's how many vaishyas we have over here. Ennyi vajsjánk van. Okay, tipping point is a very popular concept. Ez egy nagyon gyakori koncepció, ez a billenési pont. Used in marketing. Amit a marketingben használnak. Selling things. Mikor el akarnak adni dolgokat. If you're looking into selling things, then look up tipping point on the internet. Ha el akarsz adni dolgokat, akkor keresd meg ezt a kifejezést az interneten, hogy billenési pont. There's a book by that name. Van egy könyv ezzel a címmel. And very, very interesting. Nagyon-nagyon érdekes. But here is the definition of tipping point. De itt van a definíciója ennek. Tipping point. That moment when a small change tips the balance of a system and brings about a large change. Az a pillanat, amikor egy kis változás átbillenti egy rendszer egyensúlyát, és egy nagy változást eredményez. Since we're talking about balance, you can think about a swing. Mivel egyensúlyról beszélünk, gondolhatok egy hintát. Excuse me, not a swing, but a seesaw, it's called in English. Egy mérleghintára. And well, when it's in balance, it's just like this. Amikor egyensúlyban van, akkor így van. And it only takes a very little on one side. És csak egy nagyon kicsi kell az egyik oldalon hozzá. And all of a sudden the whole thing moves. És akkor hirtelen az egész dolog elmozdul. So a big change happens from a small change. Egy kicsi változástól nagy változás következik be. Here's one example. Itt van egy példa. A businessman became a millionaire. Egy üzletember milliómos lett. Because instead of selling an item for $8.99, mert ahelyett, hogy $8.99 árult volna valamit, he just changed that to $8.98. Ebből $8.98 csinált. That 1 cent made him very wealthy. És ez az 1 cent nagyon gazdaggá tette. It just all of a sudden clicked with people. Hirtelen az emberek tudtak hozzá viszonyulni. I personally like round numbers. Én személy szerint szeretem a kerek számokat. Even if someone's trying to sell me something. Még akkor is, hogyha valaki el akar nekem But adni anyway, valamit. that's tipping point. One little change made a big result. De ez a billenő pont. Egy kis változtatás nagy eredményt hozott. And same thing happens. Same thing happens in chemistry. You mix chemicals. And when you hit the right combination, then all of a sudden there's a chemical reaction. Until then, nothing. Ugyanezt történik a kémiában, hogy összekeversz vegyszereket, és csak egy nagyon pici valamit még hozzáteszel, és akkor jön egy nagy változás. Előtte pedig nem történt semmi. And you can think of a lot of examples also. És sok példára tudtok gondolni. You're making cheese. Sajtot készítesz. So same thing. You put in acid into the milk. Hozzáadod a tejhez a savat. And you put it in, and then at a certain point, bang, everything just falls out. Teszed, és aztán hirtelen egyik pillanatban minden itt szétesik. So that's the tipping point. Ez a billenő pont. I'm not selling anything today. Nem akarok eladni ma semmit. But this shloka is the tipping point
of bhakti. De ez a vers a baktinak a billenőpontja. Of sadhana bhakti, this is where things really tip. A sadhana bhaktiban itt billennek el nagyon a dolgok. And if these qualities that Chaitanya Mahaprabhu are describing, if we can actually imbibe these qualities, things will happen in a big way in our Krishna consciousness. És hogyha ezeket a tulajdonságokat, amiket Chaitanya Mahaprabhu leír, magunkévá tudjuk tenni, akkor igazából nagy dolgok történnek a Krishna tudatunkban. Granted, it may take a while to get there. De lehet, hogy időbe telik, hogy eljussunk oda. But if we master what Bhaktivinoda Thakur here is saying, chant the glories of Lord Krishna with great care. De hogyha követjük azt, amit Bhaktivinoda Thakur itt mond, hogy nagy figyelemmel énekeljük a Hare Krishnát. And in verse 5 he says, when you thus become a great soul. És az 5. versben azt mondja, hogy amikor így nagy lélekké válsz. This is like only verse 3, but Bhaktivinoda Thakur says, you become a great soul. Ez még csak a 3. vers, de Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy nagy lélekké válsz. After this, things really like move along. Ezután a dolgok nagyon elindulnak in Krishna consciousness. A Krishna tudatban. But to get this, these qualifications really requires work. De ahhoz, hogy erre a képesítésre szert tegyünk, igazából munkára van szükség. So he says, yes, you have to be absorbed by chanting with great care. Azt mondja, hogy igen, el kell merülnöd abban, hogy nagy figyelemmel énekelsz. So I think it's something that it would be worth discussing this over multiple Sundays. Érdemes lenne erről több vasárnapon keresztül beszélni. Not that we're going to do that, I'm just emphasizing. Nem mondom, hogy ezt fogjuk csinálni, csak hangsúlyozom. For devotees who've been chanting for many years and don't yet feel like they're moving along quickly, then this is the place to be concentrating. Hogyha a bakták sok éve dzsapáznak, és nem érzik azt, hogy gyorsan fejlődnek, akkor erre kellene koncentrálniuk. And we need to be asking ourselves, are the things that are stated here, are these sort of integral to my Krishna consciousness? És fel kell tennünk magunknak a kérdést, hogy ezek a dolgok, amikről itt szó van, ezek szerves részei a Krishna tudatunknak. Is this the mood with which I'm living? Ebben a hangulatban élek? Not just chanting 2 hours a day, but is this my life? Nem csak, hogy ebben a hangulatban dzsapázom napi 2 órát, hanem ilyen-e az életem. And all aspects of my Krishna consciousness. És a Krishna tudatom minden aspektusa. This Trinada Pisunichena Torore Vasahistuna Amanina Manadina. Mindezek. Then, as the Prabhupada's translation is, És Prabhupád fordítása? Very easily always chant the holy name. Nagyon könnyen, állandóan tudod énekelni a szent nevet. Is chanting very easy? Az éneklés nagyon könnyű. And can you do it anywhere, anytime, day or night? És tudod csinálni bárhol, bármikor, éjjel vagy nappal. So, Srila Prabhupada here says, Kirtaniya Shadahiri. This is how he translates it. Így fordítja Prabhupád. He says that you can very easily always chant the name of the Lord. Azt mondja, hogy nagyon könnyen mindig tudod énekelni az Úr szent nevét. So, and if you remember way back in our introduction, és ha emlékeztek rá, még a bevezetőben, here we are equivalent now to Rupa Yuktanam. Ez most a Rupa Yuktanámmal egyenlő. Because we are at the stage of Nishta. A nistá szintjén vagyunk. But we're going to come to that later. De majd erre visszatérünk később. So the tipping point. Tehát ez a billenő pont. If you really want to tip in to the sadhana of great devotees, hogyha szeretnél a nagy bakták szádanája felé elbillenni, at least the great sadhakas, vagy legalább a kiváló szádakák felé, and then beyond the great sadhakas are the great siddhas,
és persze a kiváló szádakákon túl ott vannak a kiváló szithák, then we have to, well, in Hungarian they have this great word, azonosítani. We have to identify, yeah, sort of. We have to identify ourselves with this, it has to sort of mold our life. Azonosulnunk kell ezzel, és ennek formálnia kell az életünket. So generally we may approach Krishna consciousness as how can we sort of make it fit us. Általában úgy közelítjük meg a Krishna tudatot, hogy azt nézzük, hogy hogy passzol hozzánk. Let's imagine this shloka as a pot. Úgy képzeljétek el ezt a verset, mint egy edényt, and what you pour in that pot takes the shape of the pot. és amit beleöntödök ebbe az edénybe, az felölti az edény formáját. Now we're not talking Mayavad philosophy. Most nem Mayavad filozófiáról beszélünk. So, but whatever goes in that pot takes the shape of the pot. De amit beleöntesz az edénybe, az felölti az edény formáját. So we need to pour ourselves into this pot. Nekünk magunkat kell beleöntenünk ebbe az edénybe. We need to take the form that this shloka defines. Fel kell öltenünk azt a formát, amit ez a shloka leír. And rather going about the opposite way of this is what we are and we want to make Krishna consciousness fit us. És ne a másik irányból nézzük, hogy hát én ez vagyok, és a Krishna tudat illeszkedjen hozzám. Chaitanya Mahaprabhu, this shloka comes up in many places in Chaitanya Charitamrita. Ez a shloka sok helyen előkerül a Chaitanya Charitamritában. Well, including purport 17 times. A magyarázatokkal együtt 17-szer. And the actual text 5-6 times, something like that. És maga a vers talán 5-6-szor. Maybe more. Lehet, hogy többször. And I'm just going to read one. És fel fogok olvasni egy részt. Some of the things that I read, you'll see on the board. Néhány dolgot, amit felolvasok, fogtok látni kivetítve. Other things you won't. Más dolgokat nem. Otherwise, if everything's on the board, you won't be listening to me. Mert hogyha mindenki lenne vetítve, akkor nem hallgatnátok engem. I don't even need to be here. I can just put it up on the board and you can just nem is kéne itt lennem, csak kivetíthetnénk, és így keep moving it végignézhetnétek. forward. So this is Raghunath Das Goswami finally came to Chaitanya Mahaprabhu. Itt ott tartunk, hogy Raghunath Das Goswami végre elérte Chaitanya Mahaprabhut. He's a young man. He got Lord Nityananda's permission. Egy fiatal ember, aki megkapta az Úr Nityananda engedélyét, And he left home. és elhagyta az otthonát. And he came to Jagannath Puri where Chaitanya Mahaprabhu was. Eljött Jagannath Puriba, ahol az Úr Chaitanya Mahaprabhu volt. And Chaitanya Mahaprabhu put him under the guidance of Swarup Damodar És Goswami. Chaitanya Mahaprabhu Swarup Damodar Goswami vezetésére bízta. And he said, you be Swarup Damodar's servant and he will teach you everything. És azt mondta, hogy legyél Swarup Damodar szolgája, és ő majd mindenre megtanít. Now Chaitanya Charitamrita is what Raghunath Das Goswami remembers of a diary that Swarup Damodar taught. És a Chaitanya Charitamritában Raghunath Das Goswami egy naplója van használva, amiben feljegyezte Raghunath Das Goswami, amit Swarup Damodar tanított. And what he heard from Swarup Damodar Goswami. És amit Swarup Damodar Goswamitól hallott. So these are eternal associates of Lord Chaitanya. Ők az Úr Chaitanya öröktársai. They're eternally Swarup Damodar and eternally Raghunath Das Goswami. Ők örökké Swarup Damodar és örökké Raghunath Das And Goswami. wherever Chaitanya Mahaprabhu appears in the material world, then they go with him. És amikor Chaitanya Mahaprabhu megjelenik valahol az anyagi világban, akkor ők mindig vele vannak. Simultaneously, just as Chaitanya Mahaprabhu is Krishna, Ugyanakkor, ahogy Chaitanya Mahaprabhu maga Krishna, Swarup Damodar Goswami is Lalita Devi, Swarup Damodar Goswami Lalita Devi, and Raghunath Das Goswami is Rati Manjari. és Raghunath Das Goswami pedig Rati Manjari.
which is, and they're in an eternal relationship. És nekik van egy örök kapcsolatuk. So, but still, the lila of Raghunath Das Goswami, or the lila of Chaitanya Mahaprabhu, is the lila or pastime of practicing devotees. De Raghunath Das Goswami és Chaitanya Mahaprabhu lilája a gyakorló bakta lilája. So, now one day Raghunath Das Goswami, very interesting, he wouldn't directly approach Lord Chaitanya. Nagyon érdekes, hogy Raghunath Das Goswami nem közelítette meg közvetlenül az Úr Chaitanyát. In all that time that he's with Chaitanya Mahaprabhu, and that is how many years? That's 16 years. Mindaz idő alatt, hogy Chaitanya Mahaprabhuval volt, ami 16 év volt, Never directly spoke to Lord Chaitanya. sose beszélt közvetlenül az Úr Chaitanyához. If he had a question to Lord Chaitanya, he would put it to Swarup Damodar Goswami. Ha volt egy kérdése az Úr Chaitanyához, akkor ezt Swarup Damodar Goswaminak mondta el. This sort of mood of awe and reverence. Ez a tiszteletnek a hangulata. All of Lord Chaitanya's associates were not like that, but this is how Das Goswami was. Nem volt az Úr Chaitanya összes társának ez a hangulata, de Raghunath Das Goswami ilyen volt. Something different, just like Rasikananda. Egy másik dolog, mint ahogy van Rasikananda. His spiritual master was Shyamananda Pandit. Az ő lelki tanítómestere Shyamananda Pandit volt. He never looked at Shyamananda, his guru, in the face. Sose nézett Shyamanandára, a gurujára, He would az always look at arcába. his feet. Mindig a lábára He would never nézett. speak directly to him. He would always speak to him looking at his feet. Sose beszélt úgy, hogy az arcába nézett, hanem mindig a lábára nézett. It's culture. Ez kultúra. Prabhupada hoped that, well, we would learn this culture and then reestablish it. Prabhupádnak az volt a reménye, hogy mi megtanuljuk ezt a kultúrát, és újra behozzuk. And there's a lot there. Nagyon sok minden van itt. And culture is a very wonderful thing És a kultúra egy nagyon csodálatos dolog, because it is the social expression of a philosophy. ez egy filozófia társadalmi kifejezése. I mean, you can't. A philosophy is something that you speak, you learn, you do, but how do you live it? A filozófia egy dolog, amit beszélsz, amit csinálsz, de hogyan éled? So the framework that best expresses and facilitates a philosophy is called culture. Tehát azt a keretet, ami a legjobban lehetővé teszi egy filozófiának az élését, ezt úgy hívják, hogy kultúra. Now and that's why we're in a sort of a cultural clash. Ezért mi egy ilyen kulturális ütközésben vagyunk. We are very much conditioned to our cultural upbringing, which you can say is modern, postmodern culture. Nagyon feltételekhez bennünket a kulturális neveltetésünk, ami ez a modern, posztmodern neveltetés. Now it's the social media culture. Most ez a közösségi oldalakról szóló kultúra. And then we have what other people will say is this ancient, outdated Bengali culture. És aztán van ez a másik, amire azt mondják, hogy ez az ősi, már idejét múlt bengáli kultúra. Which we call Vedic culture. Amit mi védikus kultúrának nevezünk. And we use the word a lot. És sokat használjuk ezt a We don't szót. practice it as much as we use it. Nem gyakoroljuk annyit, amennyit használjuk. But this Vedic culture is what we're actually meant to learn, acquire. De ez a védikus kultúra az, amit meg kellene tanulnunk. Now, if you noticed, we really got distracted. Hogyha észrevettétek, nagyon elterelődtünk. And Raghunath Das Goswami approaches Chaitanya Mahaprabhu through Swarup Damodar. Tehát Raghunath Das Goswami megközelíti Chaitanya Mahaprabhut Swarup Damodaron And keresztül. Swarup Damodar tells Lord Chaitanya, and Raghunath Das Goswami is there. És Swarup Damodar Goswami azt mondja az Úr Chaitanyának, miközben Raghunath Das Goswami ott van. He won't speak, but
Swarup Damodar is speaking. Nem ő beszél, hanem Swarup Damodar beszél. He says he wants to know what is my duty and the goal of my life. Azt mondja, hogy azt akarja tudni, hogy mi az én kötelességem az élet és az életem célja. Please personally give me instruction Arra kérlek, hogy adj nekem személyes utasításokat from your transcendental mouth. a transzcendentális ajkaidról. So Lord Chaitanya then replies, says that, well, I've already made Swarup Damodar your guru. Az Úr Chaitanya azt válaszolja, hogy már Swarup Damodárt a guruddá tettem. So whatever you want to know, just ask him. Ha valamit tudni akarsz, ezt kérdezd meg tőle. And interesting, Lord Chaitanya says, and this Trinada Pisunichena, he says, ask him. Érdekes, hogy Úr Chaitanya azt mondja, és ez a Trinada Pisunichena, azt mondja, hogy kérdezd meg tőle. He says, I don't know as much as he does. Azt mondja, hogy én nem tudok annyit, amennyit ő tud. And he's not the only person that Chaitanya Mahaprabhu says this of. És ezt Chaitanya Mahaprabhu nem csak róla mondta. He says same thing of Sanatana Goswami. He says, you're so learned, you can teach me. Ugyanezt mondta Sanatana Goswaminak, te olyan tanult vagy, taníthatsz engem. So he's saying he knows more than I do. Tehát azt mondja, hogy ő többet tud, mint én. Nevertheless, if you want to take instruction from me, Mégis, ha mégis tőlem akarsz utasításokat kapni, and then Lord Chaitanya gives two conditions. akkor az Úr Chaitanya két feltételt szab. He says with faith and love. Azt mondja, hogy hittel és szeretettel. Usually that's not sort of the mood that people necessarily take lessons or instructions in. Általában az emberek nem ebben a hangulatban fogadnak el tanítást. Faith, yes, that's sort of a given. You have to have faith. Hit, hát ez adott kell, hogy legyen hited. Love, not always. Szeretet, ez már nem mindig. So he says, you can ascertain your duties from the following words. Azt mondja, hogy a következő szavakból megértheted kötelességeidet. And then he doesn't speak this verse. És akkor nem ezt a verset mondja, But he preludes this verse with two verses. hanem két verssel vezeti be ezt a verset. And these are the two verses, right? Gramya katana shubdibe, grama varta nakahibe, bhala nakahibe, ara bhala naparibe. Do not talk like people in general or hear what they say. You should not eat very palatable food, nor should you dress very nicely. Ne beszélj úgy, mint a közönséges emberek, s ne hallgasd, amit mondanak. Ne egyél túlságosan finom ételeket, s ne öltözködj nagyon szépen. Thank you for these nice projections. This is really, really good. Köszönjük a szép kivetítést, ez nagyon jó. To the production managers over here. And devotees here don't see it on the video, but we have two devotees over there also sitting behind computers and managing this whole show. A bakták nem látják a videón, akik nézik, de itt van két bakta, aki számítógép mögött ül, és az egészet itt szervezi, irányítja. And then no one sees that there's someone in Australia telling them what to do. És ezt senki nem látja, hogy Ausztráliában van valaki, aki mondja nekik, hogy mit csináljanak. And how to sort of keep upgrading the program. És hogy legyen mindig egyre jobb a program. And there's somebody in London providing the hardware. És valaki van Londonban, aki meg a hardware-t adja hozzá. So this is a real cooperative effort. Igazi együttműködés van. In short, Lord Chaitanya is saying, don't gossip. Tehát röviden az Úr Chaitanya azt mondja, hogy ne pletykálj. And don't listen to gossip. És ne hallgass pletykálást. Now, we could really tie that in to this shloka. Hogy ezt igazából bekössük ehhez a vershez. And it could take a long time. Hosszú idő kellene. Because, unfortunately, it's a phenomena that's sort of prevalent in modern society. Mert ez egy olyan jelenség, ami nagyon átható a modern társadalomban. Social media means gossip. A társadalmi oldalak azt jelenti, hogy pletyka. 99% is just gossip. Közösségi oldalak, 99% pletyka. But Lord Chaitanya starts off, he says, tell me the goal of my life. De az Úr Chaitanya ezzel kezdi, amikor az a kérdés, hogy mi az életem célja. So Chaitanya Mahaprabhu isn't giving some elaborate philosophy. Chaitanya Mahaprabhu nem valami bonyolult filozófiát mond.
He says, don't gossip, don't listen to it. Azt mondja, hogy ne pletykálj, és ne hallgass pletykát. Very interesting. Nagyon érdekes. And then he says, don't eat overly palatable food. Aztán azt mondja, hogy ne egyél túlságosan finom ételeket. And don't dress nicely. És ne öltözködj nagyon szépen. So these things are also quite interesting because they're external to bhakti. Ezek is érdekesek, mert ezek a bhaktihoz képest külsőségek. They're relevant to it, but they're not the real substance. Fontosak, kapcsolódnak hozzá, de nem az igazi szubstancia. And then he continues with the next verse. És aztán folytatja a következő verssel. Manena manadahana Krishna nama shadalabe vrajirara Krishna seva manasa karibe. Do not expect honor, but offer all respect to others. Always chant the holy name of Lord Krishna, and within your mind render service to Radha and Krishna in Vrindavan. Ne várj el tiszteletet magadnak, de adj meg minden tiszteletet másoknak. Mindig énekeld az Úr Krishna szent nevét, és elmédben szolgáld Rádhát és Krishnát Vrindavanban. Now, this is starting to sort of echo verse 3. Most ez már itt kezdi visszhangozni a harmadik verset. And the real sort of bhakti element comes at the end. És az igazi bhakti elem az a végén van. Always chant the holy name of Lord Krishna, and within your mind render service to Radha and Krishna. Mindig énekeld az Úr Krishna szent nevét, és elmédben szolgáld Rádát és Krishnát. And then he quotes this verse. És aztán idézi ezt a verset. But he says, I've briefly given you my instructions. Aztán még azt mondja, hogy röviden elmondtam neked utasításaimat. That's it, 2 shlokas. Ennyi, 2 vers. So to an intelligent person, then Raghunath Das Goswami has this is the goal of my life now, I can just meditate on this. És egy intelligens embernek, ugye Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy jó, akkor ez az életem célja, és most csak ezen fogok meditálni. He says, I've briefly given you my instruction, now you will get all details from Swarup Damodar. Azt mondja, hogy röviden elmondtam neked utasításaimat, minden ezzel kapcsolatos részletet Swarup Damodártól tudhatsz majd meg. What were the details? Mik voltak a részletek? That we don't know. Ezt nem tudjuk. And then Chaitanya Mahaprabhu quotes. És akkor Chaitanya Mahaprabhu idézi. Trinadapi sunichena tarori vasahishnuna amanina manadina kirtaniya shadahari. So, after saying, now I've told you everything, then Lord Chaitanya actually then gives this as a summary. Tehát miután azt mondta, hogy már elmondtam mindent, akkor ezt adja az Úr Chaitanya összegzésként. And in the previous verse, if that Amanina Manadahana verse, then Kirtaniya Sadahari in Chaitanya Mahaprabhu's words is always chant the name of Krishna and in your mind render service to Radha and Krishna in Vrindavan. És az előző versben ez volt, hogy mindig énekeld az Úr Krishna szent nevét, és elmédben szolgáld Rádát és Krishnát Vrindavanban. So Kaviraj Goswami concludes. És akkor Kaviraj Goswami mondja a konklúziót. Having heard this, Raghunath Das Goswami offered prayers at the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu, and the Lord out of great mercy embraced him. Azt mondja, hogy a szavak hallatán Raghunath Das imákat ajánlott fel Sri Chaitanya Mahaprabhu lótuszlábánál, az Úr pedig nagyon kegyesen megölelte őt. Now this took place in the month of July of 1517. Ez 1517 júliusában volt. In our calendar, a mi naptárunk szerint. And Chaitanya Mahaprabhu closed his pastimes in 1533. És Chaitanya Mahaprabhu 1533-ban fejezte be a ketteléseit. So I'm just giving the date, aside from it being interesting. Ezt csak azért mondom ezt a dátumot, mert azt gondolom, hogy érdekes. That Lord Chaitanya is already quoting Siksastakam, and this is 16 years before he leaves. Hogy az Úr Chaitanya már itt idézi a Siksastakát 16 évvel azelőtt, hogy eltávozna. That means 2 years after he settled in Puri. Ami azt jelenti, hogy 2 évvel azután, hogy letelepedett Puriban.
So 24 years he lived in Navadvip. 24 évig Navadvipben élt. 6 years he traveled throughout India. 6 évig utazott Indiában. And last 18 years stayed in Puri. És aztán az utolsó 18 évet Puriban töltötte. So this is just sort of 2 years that Lord Chaitanya was there. That means Siksastakam was already there at that time. Tehát csak 2 évvel azután, hogy odaért az Úr Chaitanya, ami azt jelenti, hogy a Siksastakam már akkor megvolt. Or at least this verse was there. Vagy legalábbis ez a verszak megvolt. We don't know how this Siksastakam was put together. Nem tudjuk, hogy állt össze ez a Siksastakam. Okay. This verse, Trinadapi Sunichena, is often approached in 2 different ways. Ehhez a Trinadapi Sunichena vershez gyakran 2 szempontból közelítenek. Sometimes it's described as, this is what describes humility. Néha azt mondják, hogy ez az alázat leírása. And these are the 4 aspects of humility. És ez az alázat 4 aspektusa. And sometimes, as Bhaktivinoda Thakur here described in his song, néha pedig, ahogy Bhaktivinoda Thakur itt a dalban leírta, in verse 7, a 7. versszakban, he says, by possessing these 4 qualities. Azt mondja, hogy e 4 tulajdonság kifejlesztésével. In other words, the other version is that actually this verse describes 4 qualities of which the first is humility. Vagyis ez a másik közelítés, hogy ez a vers 4 tulajdonságról szól, amelyek közül az első az alázat. And interestingly, then he translates the second one as mercifulness. És érdekes módon a másodikot ő kegyességnek fordítja. Whereas usually we see it as being tolerance, and we'll show what the relationship is between the 2. Míg mi általában ezt béketűrésként fordítjuk, és majd meg fogjuk nézni a kapcsolatot a 2 között. And then pridelessness and giving respect to others. És aztán büszkeség nélküliség és tiszteletet ajánlani másoknak. I'm just mentioning that. Ezt csak megemlítem. Have we got, is that up 20? No. Okay. Now at the conclusion of Chaitanya Charitamrita, a Chaitanya Charitamrita végén, then we have a different picture. Van egy másik kép. We have Chaitanya Mahaprabhu in the Gambhira speaking to Swarup Damodar and Ramananda Roy. Ott van Chaitanya Mahaprabhu a Gambhirában, és Swarup Damodárhoz és Ramananda Rájhoz beszél. Dead of night, although it's actually not so much dead, because the sound of the waves is always audible in Puri. Sötét éjszaka van, és az óceánnak a hullámait mindig lehet hallani, ezért nincs teljes But aside csend. from that, more or less everyone is asleep. De ezen kívül többnyire mindenki alszik. And this is the picture that Kaviraj Goswami paints for us in when we read the Siksastakam as a full presentation. És ez az a kép, amit Krisna-das Kaviraj Goswami fest a számunkra, amikor olvassuk a Siksastakát egészében. When it's introduced to us with those words. Ezekkel a szavakkal van bevezetve. And last chapter is entitled Siksastakam. És az utolsó fejezetnek ez a címe, hogy Siksastaka. So then Chaitanya Mahaprabhu prefaces this verse with the following. És akkor Chaitanya Mahaprabhu azt a 3. verszakot a következőképpen vezeti be. He says, O Swarup Damodar Goswami and Ramananda Roy, azt mondja, ó Swarup Damodar Goswami és Ramananda Rai, hear from me the symptoms of how one should chant the Hare Krishna Maha Mantra. Halljátok most tőlem annak a jellemzőit, hogyan kell énekelnünk a Hare Krishna Maha Mantrát, to awaken very easily one's dormant love for Krishna. hogy könnyűszerrel felébressze Krishna iránti szunnyadó szeretetünket. That's what I mean, that it's the tipping point. Ezt értem billenőpont alatt. From here on in, it's very easy. Innentől már nagyon könnyű. But we got to
get over the hump. De túl kell jutnunk ezen a And you have to csúcsponton. be able to recognize the difference between 899 and 898. És fel kell ismernünk a különbséget a 899 és a 898 között. Unfortunately, it's not such an easy thing as just 1 cent. Sajnos nem annyira könnyű, mint 1 cent. So he says, very easily awaken one's dormant love for Krishna. Tehát itt azt mondja, hogy könnyűszerrel felébressze Krishna iránti szeretetünket. Then he quotes the verse. Aztán idézi a verset. Then Chaitanya Mahaprabhu explains it. És aztán Chaitanya Mahaprabhu magyarázza. And we should hear his explanation. És hallgassuk meg, hogy hogyan. These are the symptoms of one who chants the Hare Krishna Mahamantra. Ez jellemzi azt, aki a Hare Krishna Mahamantrát énekli. Period. Pont. It doesn't have a koan, Nincs egy kettős pont. which means that this is what chanting is. Vagyis ez az éneklés. Which means that what precedes this is sort of a shadow of chanting. Ami azt jelenti, hogy ami ez előtt van, az az éneklés árnyéka. These are the symptoms of one who chants Hare Krishna. Ezek a szimptomái annak, aki a Hare Krishnát énekli. Now he continues. Aztán folytatja. Although he's very exalted, he thinks himself lower than the grass on the ground, and like a tree he tolerates everything in 2 ways. Noha rendkívül magas szinten áll, hitványabbnak gondolja magát a földön heverő fűszálnál, és akár a fa, kétféle módon mindent eltűr. So this first thing is humility. Tehát az első dolog az alázat. And we'll get to that the definition of humility is that someone's very exalted, but thinks himself very unqualified. És majd erről fogunk beszélni, hogy ez az alázatnak a definíciója, hogy valaki nagyon emelkedett, de nagyon képesítetlennek gondolja This magát. is very problematic for modern education, psychological well-being, and so on. Ez nagyon problémás a modern oktatásban és a pszichológiai jólét Where the szempontjából. whole basis is that you're great. Aminek az az alapja, hogy te csodás vagy. You can do anything. Bármit meg tudsz tenni. The world revolves around you. A világ körülötted forog. Love yourself. Szeresd magad. Don't bring yourself down. Raise yourself up. The sky's the limit. Ne húzd le magad, emeld fel magad, az ég a határ. Lord Chaitanya says, but you're nothing. Az Úr Chaitanya pedig azt mondja, hogy semmi vagy. So, like I said, it's a clash of cultures. Ahogy említettem, itt kultúrák összecsapnak. And the sooner ISKCON recognizes that, the faster it's going to be able to effect its mission. És minél hamarabb felismeri ezt az ISKCON, annál gyorsabban tudja a misszióját megvalósítani. It is a clash of culture because we're based on chanting Hare Krishna. Kulturális összecsapás van, mert itt az alap a Hare Krishna éneklése. And this is how one should think if one's going to chant Hare Krishna. És így kell az embernek gondolkodnia, hogyha a Hare Krishnát akarja énekelni. And then one has to be tolerant. És az embernek béketűrőnek And kell Lord lennie. Chaitanya says in 2 ways. És azt mondja, hogy ennek 2 módja van. When a tree is cut, and he gives an example, when a tree is cut down, it does not protest, and even when it's drying up, it does not ask anyone for water. És mondja a példát, hogy amikor a fát kivágják, nem tiltakozik, és akkor sem kér vizet senkitől, amikor kiszáradóban van. So, tree here is teaching us 2 things. A fa itt 2 dolgot tanít nekünk. It never protests, Sosem tiltakozik, and it never becomes dependent on someone else. és sosem függ másoktól. Continues, the tree delivers its fruit, flowers, and whatever else it possesses to anyone and everyone. It tolerates scorching heat and torrents of rain, yet it still gives shelter to others. És folytatja, bárkinek odaadja gyümölcseit, virágait és mindenét, amilyen csak van. Elviseli a perzselő hőséget és a zivatarokat, és mégis oltalmat nyújt másoknak. And now Lord Chaitanya goes on from tolerance. És aztán az Úr Chaitanya tovább lép a béketűrésről. Although a Vaishnava is the most exalted person, he is prideless. And he gives respect to everyone, knowing everyone to be the resting place of Krishna.
Azt mondja, hogy ha a vajsnava a legkiválóbb ember, nincs benne büszkeség, és minden tiszteletet megad másoknak, mert tudja, hogy mindenki Krisna nyugvóhelye. If one chants the holy name of Lord Krishna in this manner, he will certainly awaken his dormant love for Krishna's lotus feet. Ha valaki így énekli az Úr Krisna szent nevét, kétségtelenül felébred benne a szunnyadó szeretet Krisna lótuszlába iránt. And that's the end of Lord Chaitanya's explanation. Itt ér véget az Úr Chaitanya magyarázata. And Kaviraj Goswami comments, És Kaviraj Goswami megjegyzi, as Lord Chaitanya spoke in this way, his humility increased and he began praying to Krishna that he could discharge pure devotional service. miközben így beszélt, az Úr Chaitanya egyre növekvő alázatot érzett, és fohászkodni kezdett Krishnához, hogy tiszta odaadó szolgálatot végezhessen neki. We conclude. Befejezzük. Wherever there is a relationship of love of Godhead, its natural symptom is that a devotee does not think himself a devotee. Instead, he always thinks that he has not even a drop of love for Krishna. Amikor a baktát szerető kapcsolat fűzi Istenhez, annak az a természetes jellemzője, hogy nem tartja magát baktának, hanem mindig azt gondolja, hogy egyetlen csepp szeretet sincs benne Krishna iránt. So, if we summarize what Chaitanya Mahaprabhu here has said, Ha össze akarjuk foglalni azt, hogy mit mondott Chaitanya Mahaprabhu, and that is that everything that one does with a certain mood. There's an underlying mood behind things. bármit is tegyen valaki, minden mögött van egy hangulat. You could call that a rasa, Ezt lehetne rasszának a nevezni, certain mellow. egy íznek. You know, if you're cooking for the deities, obviously you're also doing this with a mood of preparing something very wonderful for their pleasure, to please somebody else. Hogyha főzöl a murtiknak, akkor ezt úgy csinálod, hogy szeretnél valakinek örömet okozni, valaki más megörvendeztetni. I don't know if some gamblers are playing cards, then their mood is, I want to win. Hogyha valaki kártyázik, szerencsejátékot játszik, akkor az a hangulat, hogy nyerni akarok. So there's always a purpose behind everything, and that sets a certain tone for an activity. Minden mögött van egy cél, ami meg meghatározza a hangulatát a tevékenységnek. This is the mood for chanting Hare Krishna. Ez a Hare Krishna éneklésének a hangulata. This is not the mood just for practicing devotees. És ez a hangulat nem csak a gyakorló bakták számára van. This is the same mood for perfect devotees. Ugyanez a hangulat van a tökéletes baktáknál. Except that they perfect the mood. Azzal a kivétellel, hogy ők tökéletesítették ezt a hangulatot. Their trinadapi sunichena is a very deep and realized mood. Az ő trinádapi szunicsinájuk egy nagyon mély és megvalósított hangulat. Their tolerance is like the tolerance of Prahlad Maharaj. Az ő toleranciájuk, mint ott van Prahlad Maharaj. His tolerance is different than our tolerance. Az ő béketűrő képessége más volt, mint a miénk. So the mood of chanting Hare Krishna. Ez a Hare Krishna éneklésének a hangulata. It's something that we really need to take on board. Egy olyan dolog ez, amit igazából be kell fogadnunk. Identify with, embrace. Azonosulnunk kell vele, meg kell ölelnünk. Not that you're not doing it. Nem, mintha ezt nem tennétek. So this is the mood of chanting. Tehát ez az éneklés hangulata. And it starts with humility. És ez az alázattal kezdődik. And we'll be talking with all of these. And the description of humility, and I'll be repeating this, I've already said it. És az alázat leírása, amit ismételni fogok, és már mondtam. Twice Chaitanya Mahaprabhu said it here. És itt kétszer mondta a Chaitanya Or at Mahaprabhu. least once was him, once was Kaviraj Goswami. Vagyis egyszer Kaviraj Goswami. Even though one is very qualified, he thinks himself unqualified. Még ha valaki nagyon képesített is, nagyon képesítetlennek gondolja magát. So that becomes the qualification.
Ez lesz a képesítése. And at least for this type of perfection or this type of activity. Tehát ez a fajta tökéletesség vagy cselekvés. And when that mood is there, then easily awakens love for Krishna. És amikor ott van ez a hangulat, akkor könnyen felébred a Krishna iránti That szeretet. means from here comes ruchi, asakti, and then bhava. Ami azt jelenti, hogy ezután jön a ruchi, az ászakti és a bhava. Obstacles, as we will see, really move out of the way. Ahogy látni fogjuk, az akadályok igazából eltűnnek az útból. There's a real fundamental key. Van egy alapvető kulcs, And that we'll talk about. és erről majd beszélni fogunk. So, and then tolerance. Lord Chaitanya talked about two kinds of tolerance. És aztán az Úr Chaitanya kétféle toleranciáról beszélt, vagy béketűrésről. Someone never defends himself. Hogy valaki sosem védi meg magát. And never inconveniences someone else for their own benefit. És sosem okoz kényelmetlenséget másnak azért, hogy neki jó legyen. Just a example of never defending oneself. Egy példa arra, hogy az ember nem védi meg magát. And then of course this also translates in different ways, especially when we're preaching and so on. És persze ez értelmezhető többféleképpen, amikor prédikálunk, stb. So question would come up, well, if we're never supposed to defend ourselves, then if, I don't know, we're out on Sankirtan, we're out preaching and someone attacks us, would we just to stand there? Fölmerülhet ez a kérdés, hogyha kim vagyunk prédikálni, szankirtanozni, és valaki megtámad bennünket, akkor csak ott állunk? And the answer is no, because this body belongs to Krishna, it's meant for Krishna's service, so we should see it in that way and protect that which belongs to Krishna. És a válasz az, hogy nem, mert ez a test, ez Krishnáé, amit a szolgálatra használunk, és ezért meg kell védenünk Krishna érdekében. Same way we would protect the deities. Ugyanúgy, ahogy a murtikat is megvédenénk. On the other hand, we have examples of what it also means not to defend oneself. Ugyanakkor ismerünk példákat azzal kapcsolatban, hogy mit jelent az, hogy az ember nem védi meg magát. And this is of Raghunath Bhatta Goswami, not Raghunath Das Goswami. És ez Raghunath Bhatta Goswamiról szól, nem Raghunath Das Goswamiról. Who was the Bhagavata Acharya. Aki a Bhagavata Acharya. Lord Chaitanya gave him that name because he so beautifully recited Srimad Bhagavatam. Az Úr Chaitanya adta neki ezt a nevet, mert olyan gyönyörűen énekelte a Srimad Bhagavatamot. And he was the one who was actually responsible for the fundraising for Govindaji Temple. És ő volt felelős adományokat gyűjteni a Govindaji templomnak. As a result, he associated with a lot of people. És emiatt nagyon sok emberrel volt kapcsolatban. So there were some people who were quite envious of him, and so they started spreading a rumor that he was associating with one wealthy lady, Rani, queen. Voltak, akik irigyek voltak rá, és elkezdték terjeszteni, hogy ő egy bizonyos ránival, egy királynővel, egy vagyonos hölgyel állt kapcsolatban. And devotees became very disturbed when they heard this, devotees of Vrindavan. És a vrindávani baktákat ez nagyon zavarta. So they sort of assembled, they came to him. He lived outside a Govindaji temple. És összegyűltek, oda mentek hozzá, ő a Govindaji templomban kívül lakott. And they said, what's this all about? És kérdezték tőle, hogy hát ez miről szól? And he said, yes, I have to admit to you, I'm just intimately associating with this queen. És akkor mondta, hogy hát igen, be kell vallanom nektek, hogy bensőséges kapcsolatban állok ezzel a királynővel. Which was not true. Ami nem volt igaz. But the point was, he wasn't going to defend himself. De a lényeg az volt, hogy nem akarta megvédeni magát. And then one of the conspirators és az egyik összeesküvő felt so bad about this and was prompted by Krishna from within. Nagyon rosszul érezte magát emiatt, és belülről Krishna így ösztönözte. That he broke ranks with his other associates. Hogy így leszakadt a többi társától. And then he came out in the midst of all the devotees. He says, no, this is all a conspiracy. It's not true. They just made it up.
És akkor elé állt a bakták közösségének, és mondta, hogy nem, ez mind nem igaz, ezt csak kitaláltuk. I know because I was part of it, but I can't tolerate to see this sadhu admit to something that he never did. Én tudom, mert én is része voltam, de nem bírom elviselni, hogy ez a szádu elismerjen valamit, amit nem is csinált sose. Anyway, you can defend yourself. But this is an example. Minden esetre megvédhetitek magatokat, de ez egy példa. Okay, and we offer respect to others, És ajánljuk a tiszteletünket másoknak, seeing them as actually being a temple of Krishna, úgy látva őket, hogy Krishna templomai, and simultaneously a devotee remains prideless. és ezzel egyidejűleg a bakta büszkeségtől mentes marad. So, I want to start, that's right, we're going to start now. But we're doing good. This was the introduction, but it was almost half, and we're at almost half of our time. El akarom kezdeni, és igen, most el fogom kezdeni. Ez volt a bevezetés, de időben vagyunk, körülbelül fél időben. In the previous verse, there's a glorification of chanting. Az előző versben először az éneklés van dicsőítve, and then a doubt is raised. És aztán fölmerül egy kétség. So in the first verse, Chaito Darpanamajanam, we have the 7 excellences. Az első versben, a Chaito Darpanamajanam kezdetű versben ott van a 7 kiválóság. And then we've got Parambhajayate Shri Krishna Sankirtanam, we hold up the banner of Sankirtan. És aztán ott van ez a Parambhajayate Shri Krishna Sankirtanam, feltartjuk a Sankirtan zászlaját. And Nam Namakari Bahuda, and how we see that the chanting of Krishna's name is spread throughout the universe, it's easily available. És aztán a Nam Namakari Bahuda versben látjuk, hogy a szent név az egész univerzumban elterjedt és könnyen elérhető. And then all of a sudden it's not so easily available. És aztán hirtelen mégsem olyan könnyen elérhető. Durdaiva Vidrishami Hajani Nahuraga. But I've got this real problem, these obstacles. De van ez az igazi problémám, ez az akadály. And I don't have taste. Hogy nincs ízem hozzá. So one is a real proposition, and here there is a thesis being presented. Tehát az egyik egy igazi állítás, itt van egy tézis, ami kijelentésre kerül. And now all of a sudden there's a doubt. És aztán jön egy kétség. The thesis is it's easily available, and then the doubt is, but I don't have it. A tézis az, hogy könnyen elérhető, de a kétség az, hogy de hát nekem nincs meg. This is a process of Vedanta. Vedanta presents things in these ways. Ez a Vedanta előadásmódja, így mutat be dolgokat. And then you allay that doubt and you bring out a synthesis. És akkor feloldjuk ezt a kétséget, és van egy szintézis. So now in this verse, Chaitanya Mahaprabhu answers what that doubt is. És ebben a versben Chaitanya Mahaprabhu válaszol erre a kétségre. Yes, the names are spread everywhere and they're easily available. Igen, a név az mindenhova elterjedt és könnyen elérhető. And you're not getting any taste. És te nem kapsz ízt. That's because you're not chanting properly. Mert nem megfelelően énekelsz. Because there's a science to the chanting. Mert az éneklésnek van egy tudománya. And now he's saying what the science is to that chanting. És most azt mondja el, hogy mi az éneklés tudománya. So now Chaitanya Mahaprabhu then resolves what this particular doubt is. És akkor Chaitanya Mahaprabhu feloldja ezt a kétséget. So for Sankirtan to work, tehát ahhoz, hogy a Sankirtan működjön, then chanting has to be done with humility. Alázatosan kell énekelni. And this is going to be the key message or key takeaway. És ez lesz a kulcs üzenet, amit magatokkal vihettek. This is the tipping point.
hogy ez a billenőpont. You want to be free from offenses? Mentes akarsz lenni a sértésektől? Chant with humility. Énekelj alázattal. You want to become, protect yourself from offenses. Ha meg akarod védeni magad a sértésektől, and we'll unpack a little what humility is really all about. És ki fogjuk csomagolni azt, hogy mit is jelent az alázat. But let's just move on and recall that we're in a certain stage of sadhana bhakti. De most menjünk tovább, és elevenítsük fel, hogy a sadhana bhakti egy bizonyos szintjén áll. And verses 1 and 2 took us from Shraddha, Sadhusanga, Bhajana Kriya and Anartha Nivriti. És az első és második vers elvitt minket a Sadától, a Sadhusangán át, a Bhajana Kriyán át, az Anartha Nivritiig. And now we're at the stage of Nishtha. Most pedig a Nishtánál tartunk. So we're at the stage of steady devotional service. A szilárd odaadó szolgálatról beszélünk. And the essence of this steadiness, és ennek a szilárdságnak a and lényege, usually think steady is something very fixed up and very firm, and is humility. és általában erről a szilárdságról azt gondoljuk, hogy valami, ami nagyon szilárd, de ennek a lényege ez az alázat. So the essence of Nishtha, the essence and which is the tipping point, is being humble. A nistának a lényege, és ennek a billenőpontnak a lényege, ez az alázat. We've heard quite a bit about anarthas. Hallottunk már az anartákról eleget, and at this stage, Vishwanath Chakravarti Thakur explains that anarthas, pious, impious activities from the past, és ezen a szinten Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázza, hogy az anarták jönnek a múltbéli jámbor és istentelen tettekből. They are more or less eradicated. Ezek az anarták többé-kevésbé már kitisztultak. Purna. They are completely eradicated. Teljesen kitisztultak. That doesn't mean that they're not there. Ez nem jelenti azt, hogy már nincsenek ott. There was this good, my godbrother, Tripurari Swami, Az Isten testvérem, Tripurari Swami, who unfortunately is no longer a member of ISKCON. Sajnos már nem az ISKCON tagja. Prabhupada called him the incarnation of book distribution. Prabhupada a könyvosztás inkarnációjának hívta őt. And so he has a little book on Siksastakam. Van neki egy kis könyve a Siksastakáról. And I referred to that. Amire has some very good points in it. Hivatkozok, nagyon jó dolgokat ír le benne. And it has many good points in it. Sok jó dolgot ír le benne. And one of them is that earlier we're talking about the Chaitodarpana Marjanam, this forest fire. És az egyik, hogy ebben a Chaitodarpana Marjanam versben beszéltünk az erdőtűzről. So the forest fire is no longer burning. Az erdőtűz már nem ég. In other words, anarthas have been extinguished. Vagyis az anarták már ki vannak oltva. But there's still smoke. De még mindig van füst. And that's still problematic. És ez is problémás. So the smoke from anarthas that come both from karma as well as come from offenses. Tehát ott van a füst, ami a karmából jön, az anartákból, ami a karmából jön, és ami a sértésekből jön. Durdaivam means, yes, I'm still committing offenses. Durdaivam azt jelenti, hogy még mindig követek el sértéseket. So, karma, offenses, we spoke about these. So, the traces of these things remain. Tehát karma és sértések, ezekről beszéltünk, és ezeknek a nyoma megmarad. And of course, the ones that are causing more smoke in your eyes are the ones that come from offenses. És ami több füstöt visz a szemedbe, az, ami a sértésekből jön. The Bhagavatam also explains that verse, Nasta Prayeshu Vadreshu. Bhagavatam is magyarázza ezt a verset. So there, Bhagavatam
also talks about nasta, aprayeshu, abhadreshu, almost. All these abhadra, all these inauspicious things are almost destroyed. Ott azt mondja ez a vers, hogy mindezek a kedvezőtlen dolgok szinte teljesen megsemmisülnek. Naishtiki, so the stage of bhaktir bhavati naishtiki. This nishta means that they're always. Ez a nista szint azt jelenti. And at this stage, devotees are happy people. És ezen a szinten a bakták boldog emberek. Devotees are always happy. A bakták mindig boldogok. At least almost always happy. Legalább szinte mindig boldogok. But at this stage, they're more or less always happy. De ezen a szinten többé-kevésbé mindig boldogok. And one reason is because they're free from suffering. És ennek az egyik oka az, hogy mentesek a szenvedéstől. Karma has been burnt up, so suffering has been burnt up. Elégett a karma, elégett a szenvedés. Tado rajas tamo bhava kama lobhadayaschaye. So also rajas and tamas is gone. A rajas és a tamas is eltűnt. And the undesirable conduct, especially the torture that your mind puts you through. És a nem kívánatos viselkedés, és főleg az a kínzás, aminek az elme alávet. Did anyone experience torture from the mind? Tapasztalta valaki azt, hogy kínozza az elméje? So this trying to break away from conditioning can really become extremely testing. Amikor próbálunk így leszakadni, vagy így eltávolodni a feltételekhez kötöttségünktől, az igazából nagyon nehéz tud lenni. It's not easy, and especially it's not easy for people who are already manda sumanda, who are already disturbed. És főleg nem könnyű azoknak, akik már eleve zavartak. So, I mean, we're already living in a disturbed environment. Tehát mi már egy zavart környezetben élünk. We are disturbed by dint of our lack of samskaras. Mi zavartak vagyunk amiatt, hogy nincsenek samszkáráink. And so, really trying to reform ourselves can appear to be an even more disturbing practice. És amikor próbálunk jobbá válni, akkor ez egy még inkább ilyen zavart keltő gyakorlatnak tud tűnni. And that's why in getting to being happy, we sometimes go through what seems to be phases of unhappiness. És ezért, ahogy próbálunk eljutni a boldogság állapotában, így át kell mennünk a boldogtalanság fázisain. But not at nishta. De nistánál már nem. Because at nishta, the mind is under control. Mert a nistánál már az elme uralva van. And because passion and ignorance no longer dominate, but now it's goodness. És már nem a szenvedés, a tudatlanság uralja, hanem a jóság. And because someone's not under control of their mind, then they know they're not this body. És ha valaki uralja az elmét, akkor tudja, hogy nem ez a test. So their senses are also under control. Az érzékei is uralva vannak. So it's a good time, it's a happy time. Tehát ez egy jó időszak, egy boldog időszak. From here on in, it's just, you know, it gets better and better. És innentől már csak jobb és jobb lesz. That's why I say it's the tipping point. Ezért mondják, hogy ez a billenőpont. You just, in English they say you go over the horizon. Mint amikor mondják, hogy itt túllépsz a horizonton. Things are great. És a dolgok csodásak. You just gotta cross that hill. Csak ezen a dombon kell átmenni, egy hegyen. In getting here, Chaitanya Mahaprabhu explained to us the preliminary qualification for bhakti. Hogy eljussunk ide, a Chaitanya Mahaprabhu elmondta, hogy mik az alapvető képesítések a bhaktihoz. Which was? Ami mi volt? Which was? Huh? Which was? Chaitanya, the initial qualification for bhakti was? Mi az alapvető képesítés a bhaktihoz? Can't. They're saying faith. Faith.
Yes, faith. Igen, ez a hit. So faith was the initial qualification. Tehát a hit az alapvető kezdeti képesítés. And that's quite a weak faith. És ez egy elég gyenge hit. As I'd mentioned before, that Bhagavatam considers this is the substantial faith. Ahogy korábban említettem, a Bhagavatam azt mondja, hogy ez az alapvető hit. Because this faith is very firm. Mert ez nagyon szilárd. But the qualification, additional qualification, because ultimately we're still talking about faith, whether it's weak or strong. De aztán az extra képesítés, mert ugye még mindig hitről beszélünk, függetlenül attól, hogy gyenge vagy erős. And the next qualification, or the second other qualification that you need for bhakti, És a második következő képesítés, amire szükség van a bhaktihoz, is humility. az az alázat. So this becomes the real adhikar for moving forward. Ez lesz az igazi adhikár ahhoz, hogy tudjunk előre haladni. Now, talking a little more about this nishta, Egy kicsit többet beszéljünk erről a in nistáról, relationship to this verse. ezzel a verssel kapcsolatban. And again, this is from Madhurya Kadambini, so most of you know this. Ez a Madhurya Kadambiniből van, a There legtöbben are two ismeritek. different types of nishta. De kétféle nista van. Those things which are, just looking to see if there's a piece of chalk, but there isn't. Those things which are really the essence of bhakti, which are, has as their very nature devotional service. Azok a dolgok, amik a bhaktinak a lényege, vagy a természete az odaadó And szolgálatnak. those things which are favorable to bhakti. És azok a dolgok, amik kedveznek a bhaktinak. So here we have Trinadapi Sunichena Tarori Sahishnuna Amanina Manadina. Itt vannak ezek. These things are favorable to bhakti. Ezek kedveznek a bhaktinak. They are not bhakti. Ezek nem a bhakti. They are things which are favorable to devotional service. Ezek olyan dolgok, amik kedveznek az odaadó szolgálatnak. And what is bhakti? És mi maga a bhakti? Kirtaniya Sadahari, chanting Hare Krishna. A Hare Krishna éneklése. So technically, this is called Sakshat Bhakti Vartini, Ezt úgy nevezik, hogy Sakshat Bhakti Vartini, or that nishta, which is that what's steady, that someone is steady in chanting Hare Krishna in those things that are directly of the nature of bhakti. vagyis nista, hogy valaki szilárd azokban a dolgokban, ami közvetlenül a bhakti természete. It's Sakshat Bhakti. And the other one is Tad Anukula Vastu Vartini. A másik pedig ez a Tad Anukula Vastu Vartini, Or someone is steady in those things which are favorable to bhakti. vagyis amikor valaki szilárd abban, ami kedvez a bhaktinak. So the idea being is that one becomes steady in these activities also. Tehát itt az az elképzelés, hogy ezekben a dolgokban is legyünk szilárdak. Remember that we spoke about this, that even nishta is not just one step, but it has many steps within it. Emlékezzetek rá, hogy beszéltünk róla, hogy a nista az nem csak egy lépcsőfok, hanem azon belül is van több So lépcsőfok. someone may start, someone may have a beginner stage of nishta, and someone may have a very advanced stage of nishta. Tehát valaki lehet a nistának a kezdő szintjén, vagy valaki lehet a nistának a fejlett szintjén. But humility is a very unique thing. De az alázat egy nagyon egyedi dolog. Although it is anukul, although it is an ingredient that's favorable to bhakti, as you cultivate it, it becomes integral to bhakti. Habár anukul kedvez a bhaktinak, de ahogy kultiválod, úgy integrális, szerves része lesz a bhaktinak. It becomes inseparable from bhakti, A bhaktitól elválaszthatatlan lesz. and especially at advanced stages of devotion. Főleg az odaadás fejlett szintjein. So here we see a verse. Itt látunk egy verset. This is from Brihad Bhagavatamrita. Ez a Brihad Bhagavatamritából Sanatana van. Goswami here is talking about the relationship between prema and dainya.
Sanatana Goswami a préma és a dajnya közötti kapcsolatról beszél. We spoke about dainya earlier. És korábban beszéltünk a dajnyáról. I'll speak about it now a little more. Egy kicsit beszélek róla többet. But here our translation of this verse is, when dainya fully matures, prema unfolds without limit. And so we see dainya and prema acting in a relationship in which each is both cause and effect. És a fordítás az, hogy amikor a dajnya teljesen éretté válik, a préma határtalanul kiterjed, és így láthatjuk, hogy a dajnya és a préma egyszerre egymás okai és következményei. So karya karana, cause and effect. Kárya kárana, ok és okozat. Something cannot influence prema which is not of the nature of prema. Nem tudja befolyásolni a prémát az, aminek a természete nem a prémáé. At that stage, only bhakti. Bhaktya sanjayate bhaktya. Bhakti begets bhakti. A bhaktiból lesz a bhakti. And this is a rule of thumb that the devotees should know. Ez egy alapelv, amit a baktáknak ismerniük Krishna kell. speaks this in the Bhagavatam. Krishna mondja a Bhagavatamban. Bhaktya sanjayate bhaktya. Bhakti comes from bhakti. A bhaktiból lesz a bhakti. There's no bhakti unless it was preceded, caused by bhakti. Nincs bhakti, hogyha ezt nem előzte meg a bhakti. So here, Sanatana Goswami explains, actually this is Narada talking. Itt igazából Nárada beszél. And he explains that this humility and love are in a formula of cause and effect. És ő magyarázza, hogy ez az alázat és ez a szeretet, ez ok-okozati kapcsolatban áll. So he says when dainya matures, Azt mondja, hogy amikor a dajnya éretté válik, so note that this advanced humility, even it goes through stages. tehát ez a fejlett alázat, még ennek is vannak szintjei. And he'll explain in whom it is mature later on. És később elmagyarázza, hogy kiben válik éretté. So prema unfolds as dainya matures. Tehát a préma úgy bontakozik ki, ahogy a dajnya éretté válik. So humility is not just something, here the point is humility is not just something that's related to bhakti. It's not just a good condition. Tehát az alázat az nem csak valami, ami kapcsolatos a bhaktival, egy jó körülmény. It becomes bhakti. It develops into one of the aspects of devotional service. Bhaktivá válik, az odaadó szolgálat egyik aspektusa lesz. All right, so let's talk about it. Beszéljünk róla. Trinadapi sunichena, humility. Alázat. So, both verse 2 as well as verse 3 talks about the development of humility. A második és a harmadik vers is az alázat fejlődéséről beszél. We had long discussion on Sharanagati, on surrender. Hosszasan beszéltünk a saranagatiról, a meghódolásról. And one of the points of surrender is that it doesn't happen overnight. És a meghódolás egyik pontja az volt, hogy nem történik egyik napról a másikra. Surrender is a process. A meghódolás egy folyamat. Mamekam sharanam vraja. So it's a process. Egy folyamat. And we have to learn that process. És meg kell tanulnunk ezt a folyamatot. And we go through that process, and in the way that we do that, similarly, humility is something that we need to learn. És követjük ezt a folyamatot, és ahogy ezt csináljuk, az alázat is egy olyan dolog, amit meg kell tanulnunk. We did not learn it in school. Az iskolában nem tanultuk. I don't know if any of you went to Humility 101, but it wasn't anywhere where I went to school. Nem tudom, hogy jártatok-e az alázat 101 órára, de olyan iskolában, ahol én jártam, nem tanították. But more or less, that's what we need to learn. We need to be going to Humility 101 and learning the science of humility. De ezt kell megtanulnunk, be kell iratkoznunk az alázat 101 órára, és meg kell tanulnunk az alázat tudományát. And devotees have certain degrees of
of humility. És a baktákban van bizonyos mértékű alázat. Some have it as a result of their karma, past. Valakiben van a karmája miatt, a múltja miatt. Devotees have picked it up in Krishna consciousness and read about it. Valakire ráragadt a Krishna tudat során, olvasott But róla. how to actually develop that? De hogyan tudjuk ezt fejleszteni? Now I can't go through all of that here. Ezt nem tudom itt mind lefedni. I believe Lila Sukha is sort of unpacking these lectures. Úgy tudom, hogy Lila Sukha kibontja ezeket a leckéket. So you can spend a lot of time on how to actually cultivate and develop humility. Nagyon sok időt lehetne tölteni ezzel, hogy hogyan lehet igazából ezt az alázatot kultiválni magunkban, fejleszteni. Important science. Ez egy fontos tudomány. And in verse 2, already says, Durdaivam idrisham ihajani nanuraga, expressed a certain type of humility. És már ez a második vers kifejez egy bizonyos fajta alázatot. Well, this is the humility sort of remorse. Ez a megbánás alázata. I have no attachment, I'm so fallen. Nincs ragaszkodásom, olyan elesett vagyok. It's a certain type of humility, but it's not really a very mature one. Ez egy bizonyos fajta alázat, de nem egy túl érett fajta. And Durdaivam, and it's born out of the fact that I'm suffering. És abból a tényből származik, hogy szenvedek. So, yeah, it's easy to be humble when you got no choice. Igen, könnyű alázatosnak lenni, amikor nincs más választásod. But now we're talking about a different type of humility De here. most egy másfajta alázatról van szó. And this is a humility which becomes an expression of devotion. És ez az a fajta alázat, ami az odaadás kifejeződése. It's connected to our kirtaniya shadahariyas. The devotee becomes more expert in chanting. Humility becomes a more natural quality. Kapcsolatban áll azzal, hogy ahogy a bakta egyre kiválóbban dzsapázik, akkor egy természetes jellemzője lesz az alázat. So the Yasya Bhakti Bhagavati Akinchana Shloka says that, well, this develops naturally anyway. Ez a Jasyászti Bhaktir kezdetű vers azt mondja, hogy ez úgyis kifejlődik. But in 14th chapter of the Gita, Krishna says, well, even if it develops anyway, you should still work on it. De a Gita 14. fejezetében Krishna azt mondja, hogy még ha úgyis kifejlődik, akkor is dolgoz rajta. Because then it'll develop faster. Mert akkor gyorsabban fog kifejlődni. Much faster. Sokkal. So here, this is now humility, which is very much related to and very much starting to be nurtured by devotion. Tehát ez az alázat, ami nagyon is kapcsolatban áll az odaadással, és táplálja azt. It's a type of humility that comes when one is detached. Ez egy olyan fajta alázat, ami akkor jön, amikor az ember ragaszkodástól mentes. This is sort of the beginning. Tehát a kezdetén. Because previously a person is attached. Mert korábban ragaszkodóak vagyunk. So he's humble because he's attached and he's suffering due to attachment. Azért alázatos, mert a ragaszkodása miatt szenved. Now he's humble because he's actually detached. Most azért alázatos, mert mentes a ragaszkodástól. And the relief that comes from being disconnected to material attachment also brings about with it a certain level of humility. És ez a megkönnyebbülés, amikor az ember megszabadul a ragaszkodásoktól, ez is előidéz egyfajta alázatot. And of course the characteristic of nishta is that it's very much a regulated stage. És persze a nista jellemző, hogy ez nagyon is egy szabályozott szint. And therefore it's very much an intellectual stage. És ezért ez egy nagyon erőteljesen intellektuális szint. So at this stage, devotee's consciousness is quite clear, and therefore I'm aware that, yes, I need to be humble. Ezen a szinten a bakta teljes mértékben tudatos arról, hogy igen, alázatosnak kell lenni. And that awareness of the fact that I need to be humble, that intelligence, it's there. Buddhi yoga jahati ha. So Krishna says, yes, this is really buddhi yoga.
És ott van ez a megértés, vagy ez az intelligencia, hogy alázatosnak kell lennem, és Krisna mondja, hogy ez a buddhi jóga. It's still not fully the feeling, Ez még nem teljesen az az érzés, but it's the understanding. de ott van a megértés, And it's the acceptance. és annak az elfogadása. So, 223 we have? No? So, how does one cultivate this humility? Hogyan tudjuk fejleszteni ezt az alázatot? There's a lot that I could show, but I'm just sort of giving a few things. I'll leave that to someone else to do later. Sok mindent megmutathatnék, de csak egy pár dolgot fogok, vagy másra hagyom későbbre. So Sanatana Goswami says the following. Tehát a Sanatana Goswami a következőket mondja. An intelligent person, so note, we're starting, an intelligent person, someone who knows, I have to cultivate humility. Egy intelligens személynek, ugye ezzel kezdi, hogy intelligens személy, aki azt gondolja, hogy nekem gyakorolnom kell az alázatot. Should carefully cultivate his speech. Mindig művelnie kell beszédét. Be careful what you say. Legyél óvatos, hogy mit mondasz. Learn how to speak in a humble way. Tanulj meg alázatosan beszélni. In the Gita, Krishna says, speech that is pleasing. Krishna a Gitában azt mondja, hogy úgy beszélje, hogy az kellemes legyen hallani. So part of humility is that whatever I say is pleasing to others. Az alázat része az, hogy amit mondok, az mások számára kellemes. And it's very interesting. You know, throughout Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, even when there's an argument or something, but it's always in a very cultured language. Nagyon érdekes, hogy a Bhagavatamban és a Chaitanya Charitamritában látjuk, hogy még hogyha nézeteltérések vannak, akkor is ezt mindig nagyon művelt módon fejezik ki. How do we cultivate our speech? Hogyan gyakoroljuk a megfelelő beszédet? That's something to learn. Ezt meg kell tanulni. Behavior Aztán magatartás and thinking. és gondolkodás. I mean, these are controlling the mind and the senses. Ez az elme és az érzékek kontrollálását jelenti. The tongue, the senses and the mind. A nyelv, az érzékek és az elme. So that becomes fixed in utter humility. Hogy azok megszilárdítsák a teljes alázatosságban. So these are the positive things. Tehát ezek a pozitív dolgok. And anything that stands in the way of it, you should avoid. És minden, ami ennek útjában áll, kerülendő. So cultivate these things, and any things that obstruct it, then avoid it. Tehát gyakorold ezeket a dolgokat, és kerüld el azt, ami akadályozza. And that humility will find its perfection at what's called dainya. És ez az alázat, a tökéletességet a dajnyában leli. And we've quoted this before. És ezt már idéztük. 22 is not there. Wise men defined dainya as that state in which one always thinks oneself exceptionally incapable and low, even when endowed with all excellences. A bölcs emberek úgy értelmezik a dajnyát, mint egy olyan állapot, amelyben az ember mód felett alkalmatlannak és alacsony rendűnek tartja magát, még akkor is, ha minden kiválóság jellemzi. So that's the real definition of, we're defining the goal of where we want to go with Trinadapi Sunicena. Tehát így definiáljuk a célt, amit szeretnénk elérni ezzel a Trinadapi Sunicénával. In the same way that we define the goal of sadhana bhakti. Ugyanúgy, ahogy definiáljuk a sadhana bhakti célját. Bhava. Ami a bhava. And then we just learned that actually bhava is not the goal of life, it's just the goal of sadhana bhakti. És persze megtanuljuk azt, hogy a bhava az nem az élet célja, csak a sadhana bhakti célja. And from there on we continue. És onnan megyünk tovább. So similarly, dainya is the mature humility. A dajnya, tehát az érett alázat. But dainya has to mature. De a dajnyának is éretté kell válnia. What's the development of dainya? Mi a dajnya fejlődése? Dainya at its most exalted. A dajnya legmagasabb szintje, In other words,
it develops and it comes to an exalted stage. Vagyis fejlődik és eléri a legmagasabb szintet. Comes forth when prema, pure love of God, reaches full maturity. Akkor jelenik meg, amikor a préma, a tiszta Isten szeretet teljesen éretté válik. So remember earlier we were saying that humility and prema, they are like cause and effect. Korábban szó volt arról, hogy az alázat és a préma ok-okozati kapcsolatban állnak. And as one advances, it pushes the other one, and that one, this one, and it keeps going up like that. És ahogy fejlődik az egyik, akkor előre lendíti a másikat, és az előre lendíti ezt, és ez így megy tovább. So as prema develops, so dhyana develops. És ahogy a préma fejlődik, úgy fejlődik a dajnya is. And it reaches full maturity as it did in the women of Gokula when they were separated from Krishna. És eléri a teljes érettséget, ahogy ez történt Gokula asszonyaival is, Krishna távollétében. So if you want to know what the real perfection of humility is, then you look at the gopis. Tehát ha akarod tudni, hogy mi az alázat igazi tökéletessége, akkor itt van. That's humility. Ez az alázat. And what happens when that humility is not there? És mi történik, ha nincs ott ez az alázat? Then we have nanuraga, we have no taste. Akkor nincs ízünk. So this verse, as I'd mentioned, is a response to verse 2. Tehát ez a vers ugye egy válasz a második versre. Verse 2 says, chanting is so wonderful, but I don't get a taste. A második vers azt mondta, hogy az éneklés olyan csodálatos, de nekem nincs ízem. But you don't get a taste due to offenses. A sértések miatt nincs ízed. If you want to be free from offenses, then you have to chant humility. Ha meg akarsz szabadulni a sértésektől, akkor alázattal kell So there's énekelni. two ways of trying to avoid offenses. Tehát kétféleképpen lehet elkerülni a One is you sértéseket. program your mind with the 10 offenses and you keep a lookout for them constantly. Az egyik, hogy beleprogramozod az elmédbe a 10 sértést, és állandóan figyelsz rájuk. And the other one is you just really cultivate humility. A másik pedig, hogy igazából gyakorolod az alázatot. And if you cultivate humility, then you will avoid offenses automatically. És ha gyakorolod az alázatot, akkor automatikusan elkerülöd a sértéseket. Obviously, it's good to keep an eye out on those in the meantime as your humility develops. Nyilván jó ezeket szem előtt tartani, hogy fejlődik az alázatod. And humility not only protects us from offenses, it drives out offenses. És az alázat nem csak, hogy megvéd a sértésektől, hanem elűzi a sértéseket. So it is the panacea, and this is what the sequence is telling us. Ez a gyógyír, ezt mondja nekünk ez a sorrend. And how do all of these things happen? És hogy történnek mindezek a dolgok? Because humility attracts the mercy of the name. Mert az alázat vonzza Krishna kegyét. Abhinatva nama namino. Krishna and his name are not different. Krishna és a neve nem különböznek. So Krishna likes, and Krishna's name likes humble devotees. Krishna neve szereti az alázatos baktákat. And they do not like pride. Nem szereti a büszkeséget. Ravana was the embodiment of pride. Rávana a büszkeség megszemélyesítése volt. Anyway, you know what happened to him. Tudjátok, hogy mi történt vele. So to achieve the mercy of the name is done through humility. Tehát a név kegyét az alázat által lehet elérni. And without the mercy of the name, in the absence of humility, what is our chanting? És a név kegye nélkül, az alázat hiányában mi a mi csapázásunk? It is lifeless. It's a good word. Élettelen, ez egy jó szó. It has no life. Nincs élete. Sometimes we call it mechanical. Néha mechanikusnak nevezzük. What's a machine? Mi egy gép. It's got no life. Nincs élet benne. So this really brings humility, brings chanting to life. Az alázat igazából életre kelti az éneklést. Now here's
interesting aspect of humility. Itt van az alázatnak egy érdekes aspektusa, which I could go on. Amiről hosszasan And I will beszélhetnék, try not to go on for too long. de próbálom nem túl hosszúra húzni. Is that humility doesn't just mean groveling at everyone's feet. Hogy az alázat nem azt jelenti, hogy csak oda esek mindenki lábához. You notice Prabhupada's every fifth word is rascal. Tudjátok, hogy Prabhupádnak minden 5. szava az volt, hogy gazember. And Prabhupada was very fiery. És Prabhupád nagyon tüzes volt. Prabhupada was very humble. De Prabhupád nagyon alázatos is volt. Humility also means giving up our own authority, our own way of seeing things. Alázat azt is jelenti, hogy feladjuk a saját tekintélyünket, vagy autoritásunkat, vagy azt, ahogy mi látunk dolgokat. And we accept Krishna's authority. És elfogadjuk Krishna And tekintélyét. we accept Krishna's way of doing things. És elfogadjuk, hogy úgy csináljunk dolgokat, ahogy Krishna akarja. Now, obviously, seen in that light, we could say, well, am I really doing everything that Krishna wants? Persze ebben a fényben azt gondolja az ember, hogy vajon mindent úgy csinálok-e, hogy Krishna akarja. And to the degree that I'm not, to that degree I'm not being humble. És amennyire nem, annyira nem vagyunk alázatosak. Now, put sadhana bhakti aside. Félretéve a sadhana bhaktit, How do we live? hogyan élünk? What do we eat? Mit eszünk? How do we sleep? Hogyan How do alszunk? we? What are the values that we embrace? Milyen értékeket What is the vallunk? way that we interact with others? Hogyan viszonyulunk másokhoz? These things are very elaborately described in Shastra. Ezeket nagyon részletesen kifejti a sásztra. Do we live like that? Így élünk? Or do we have, well, I've got my own way. Vagy hát megvan nekem a saját módszerem. I'll do it my way. Úgy fogom csinálni, ahogy én csinálom. So, are you doing it your way, or are you doing it Krishna's way? A magad módján csinálod a dolgokat, vagy Krishna módján? So humility means we're doing it Krishna's way. Az alázat az azt jelenti, hogy Krishna módján csináljuk. And that's a big topic. És ez egy nagy téma. If you think about it, it's a really big topic. Hogyha belegondoltok, ez egy igazán nagy But téma. it's enough to give that vision that unless we're doing everything Krishna's way, we're not really being humble because we still think, I know better. De ez elég ahhoz, hogy láthassuk azt, hogy ha nem úgy csináljuk a dolgokat, ahogy Krishna akarná, akkor úgy csináljuk, ahogy én akarom, mert azt gondoljuk, hogy én jobban tudom. And, well, you can't be humble if you think you know better than Krishna. És nem lehetsz alázatos, hogyha azt gondolod, hogy valamit jobban And tudsz, yet, mint Krishna. there are a lot of things we have difficulty letting go. És mégis nagyon sok dolog van, amit nehezen tudunk elengedni. You know, our idea of education. Például az oktatásról való elképzelésünk. So what's our idea of education? Mi a mi elképzelésünk? Krishna has his idea. Krishnának megvan az ő What's elképzelése. our idea of social structure? Mi a mi elképzelésünk a társadalom felépítéséről? Krishna has his idea, varnashrama. Krishnának megvan az ő elképzelése, a And varnashrama, then we may have our idea. és lehet, hogy nekünk meg megvan a miénk. So there's so many things, and at least in principle, that we embrace this idea, yes, Krishna knows best. Tehát annyi minden van, de legalább elvben fogadjuk el ezt az elképzelést, hogy Krishna tudja a legjobban. And I should do it Krishna's way. És úgy kellene csinálnom, ahogy Krishna akarja. In other words, a living by the Bhagavad Gita and by the Srimad Bhagavatam. Ami azt jelenti, hogy a Bhagavad Gita és a Srimad Bhagavatam szerint élünk. I mentioned, it's a cultural war. Említettem, hogy kulturális összecsapás. We're in the middle, and you know, either sometimes we take sides, or sometimes we're getting ground up in the middle. És néha valamelyik oldalra állunk, néha pedig középen felőrlődünk. Is Krishna consciousness just sort of a religion that you stick on, graft on to the way things are?
A Krisna tudat csak egy vallás, amit hozzáteszünk a dolgokhoz, ahogy vannak? Or do we more or less dispose of the values of the current world and bring in the value and conduct of Krishna consciousness? Vagy kidobjuk a mai világ értékrendjét, és behozzuk a Krisna tudatos értékrendet? Of which Yukta Vairagya is a very prominent one. Amelyben a Yukta Vajrága egy nagyon fontos dolog. So that's it. I'm not going to talk more about that, but really you could, if you just start unpacking that, you really see how deeply this sense of independence is there. Most nem fogok erről többet beszélni, de magatokban mélyen áshattok ebbe, hogy meglássátok azt, hogy ez a függetlenség érzet mennyire mélyen ott van bennünk. Why? Because we're envious. Miért? Mert irigyek vagyunk. Or at least that envy is still there. Legalábbis ez az irigység még ott van. And my way means that it's still there. Az, hogy az én utamat akarom járni, az azt jelenti, hogy még ott van. And I surrender when I accept Krishna's way. És meghódolok, amikor elfogadom Krishna útját. So, trinada pisuchnichena, feeling lower than a blade of grass. Tehát alacsonyabbnak érezzük magunkat, mint egy fűszál. You try to feel it. Jelentéktelenebbnek próbáld ezt érezni. You know, different psychiatrists or others would be very good at, all right, now close your eyes and just pretend you're a blade of grass. Különböző pszichológusok ezt csinálhatnák, hogy csak csukd be a szemed, és tegyél úgy, mintha egy fűszál lennél. And now the cows are coming out of pasture and they're starting to walk on the grass. Jönnek a tehenek legelni, és járnak a füvön. And there's this big hoof that's just coming down on you like this. És van egy nagy pata, ami éppen közelít hozzád. How do you feel? Milyen érzés? How do you feel about that? Ez most milyen érzést kelt benned? So, but it helps. Yes, what is put myself in the place of a blade of grass. What does a blade of grass feel like? De segít, hogy tegyem magam egy fűszálnak a helyzetébe. Milyen érzés fűszálnak lenni? Difference is that we're humans thinking that we're a blade of grass, which means that we get a better perspective than they do. A különbség az, hogy mi emberek vagyunk, akik úgy próbálnak gondolkodni, mint fűszálak, és egy kicsit jobb perspektívát kapunk, mint ami nekik van. Our consciousness is more developed. A tudatunk fejlettebb. So, if we think about that rather than just it being a phrase, tehát gondolkodjunk el ezen, ez ne csak egy ilyen kijelentés legyen. something that we want to feel in your hearts, feeling lower than the blade of grass. Egy kifejezés, hanem a szívünkben akarjuk érezni ezt, hogy én alacsonyabb rendű vagyok egy fűszálnál. And now in this book, Bhajan Rahasya, ebben a könyvben, a Bhajan Rahasyában, postcard from Vaisheshika Prabhu. egy képeslap Vaisheshika Prabhutól. Budapest. Budapestről. Thank you. I'll have to visit there sometime. Valamikor el kell oda látogatnom. He gives in this Bhajan Rahasya, he gives many verses to cultivate humility. Ebben a Bhajan Rahasyában sok verset találunk, ami segíti az alázat gyakorlását. There's one over there. Itt van egy. And there's a lot. He says, one should practice humility as described in the following 6 verses of Stotra Ratna. Azt mondja, hogy az embernek gyakorolnia kell az alázatot, ahogy azt leírja a Stotra Ratna következő 6 verse. So the 6 verses you can study. Tehát van 6 vers, amit lehet tanulmányozni. One of them talks about humility in the mood of taking shelter. Az egyik arról beszél, hogy milyen az alázat abban a hangulatban, amikor menedéket keresünk. Another verse is humility by submitting oneself to Krishna. Punish me as you want. A másik, amikor Krishna elé járulunk, és azt mondjuk, hogy büntess meg, ahogy csak akarsz. Now here we see a verse here, and this is humility in someone crying out in distress.
Itt a vers, amit látunk, ez pedig az alázatot fejezi ki, amikor valaki a szenvedés során felkiált. O Ananta, O Hari, I have been drowning in this material ocean since time immemorial. I've been swimming and swimming, but I've not found the end of this great and fathomless material ocean. While drowning, I cried out in distress, help, someone rescue me. At that time you came. And as I understood your lotus feet as the shore of this ocean, a seed of hope arose in my heart. O Hari, you are the most compassionate. In me you have certainly found the most appropriate recipient for your mercy. Ó Ananta, ó Hari, időtlen idők óta fuldoklok az anyagi lét óceánjában. Úsztam és úsztam, de nem találtam rá a hatalmas, mérhetetlen óceán túlpartjára. Fuldoklás közben kétségbe esetten kiáltoztam. Segítség! Valaki mentsen meg! Ekkor eljöttél, s ahogy megértettem, hogy lótuszlábad az óceán partja, felébredt szívemben a remény. Ó Hari, te vagy a legkönyörületesebb. Bizonyos, hogy személyemben a legmegfelelőbb emberre találtál, akit kegyeddel álthatsz meg. Then he says humility in becoming freed from material desires. Aztán van szó az alázatról, amikor valaki meg akar szabadulni az anyagi Humility of vágyoktól. relief. A megkönnyebbülés alázata. And humility in seeing Krishna is one's only refuge. És alázat, amikor valaki Krisnát látja egyetlen menedékeként. It's the humility of an offender. Aztán van a sértő alázata. You got a lot of choices here to offer prayers. Széles a választási skála. And humility as requesting to be the object of the Lord's mercy. És az alázat, amikor azt kérjük, hogy hadd legyünk az Úr kegyének tárgyai. Now, one quote here, this is humility to be free from the desire for honor. És itt ez az idézet pedig arról szól, amikor alázatos valaki, mert arra vágyik, hogy ne akarjon tiszteletet kapni. I'm always transgressing the injunctions of the Vedas. I'm degraded, fickle-minded, envious, ungrateful, proud, and sinful. I'm controlled by lust and always engaged in cheating. In this condition, how will I cross the ocean of material suffering and engage in the service of your lotus feet? Mindig áthágom a védák parancsait. Alacsonyra süllyedtem, az elmém csapongó, mindig irigy, hálátlan, büszke és bűnös vagyok. A kéjvágy vezérel, és mindig csalok. Hogy fogom így átszelni az anyagi szenvedés óceánját, és hogy fogom szolgálni lótuszlábaid? Then he talks about humility and respect for devotees. Aztán van az alázat, amikor a baktákat tiszteljük. Again, the humility of self-surrender. Amikor valaki meghódol, and az az alázat. Finally, sincere humility. És végül az őszinte alázat. So, you can learn a lot here about how to cultivate humility. Bhaktivinoda Thakur says we should learn this. Sokat lehet itt tanulni arról, hogy hogyan tudjuk gyakorolni az alázatot. Bhaktivinoda Thakur sok mindent mond. Someone may say that this is very difficult. Mondhatja azt valaki, hogy hát ez nagyon nehéz. Anyway, it's possible. De lehetséges. We want to move forward. Akarunk haladni előre. Into the real realms of devotion. Az odaadás régióiban. So it's possible by the mercy of the holy name. Tehát lehetséges a szent név kegyéből. We're not out to conquer the holy name. Nem az a célunk, hogy meghódítsuk a szent nevet. nevet. Not out to overcome it. This isn't some kind of obstacle we're fighting. Itt nem egy akadályról van szó, amit le fogunk győzni. It's not going to work. We're trying to get the mercy of the holy name. Ez így nem fog működni. Mi meg akarjuk kapni a szent név kegyét. And if we're not getting it, then we need to cry for it. És ha nem kapjuk meg, akkor sírnunk kell utána. And probably that's the stage we need to come to. És valószínűleg ez az a szint, amit el kell érnünk. Because until we're able to cry for it, then
we may not necessarily be able to convince Krishna or convince the holy name that we really want it. Mert amíg nem tudunk sírni érte, addig nem igazán tudjuk meggyőzni Krisnát és a szent nevet arról, hogy tényleg akarjuk. Okay, so that is called taking shelter of the holy name. Tehát ezt nevezik úgy, hogy menedéket keresni a szent névnél. Let's hear, and that's about humility. És ez szólt az alázatról. Now I want to go a little into, I'm just looking at time and thinking whether I should just sort of stop here or continue. I've got about 3 pages to go. És nézem az időt, hogy álljak-e meg, vagy folytassam, még 3 oldalnyi jegyzetem van. I think I will continue, which will mean it'll be a little crammed. Azt hiszem, hogy folytatom inkább, ami azt jelenti, hogy egy kicsit össze fogom sűríteni. But this humility is the tipping point. De ez az alázat, ez a billenőpont. It's for me the main message that comes across from Chaitanya Mahaprabhu. Nekem ez a fő üzenet, ami átjön Chaitanya Mahaprabhutól. Although he does talk about tolerance, Habár beszél a béketűrésről, but then once again tolerance is part of being humble. a béketűrés része annak, hogy valaki alázatos. There are 2 kinds of tolerance. 2 féle béketűrés van. The first one we come about right as we open the Bhagavad Gita. Az egyikkel találkozunk, amint kinyitjuk a Bhagavad Gitát. And this is tolerating our karma. Ami az, hogy tolerálnunk kell a karmánkat. Material life means trying to do something about your karma. Az anyagi élet azt jelenti, hogy valamit kezdeni akarsz a karmáddal. Krishna consciousness, I mean, to do something about it means I'm poor, now I want to get rich. Hogy kezdeni akarsz valamit, az azt jelenti, hogy hát most szegény vagyok, és gazdagá akarok válni. Krishna consciousness means, well, I want to do something about my karma because I'm not a very spiritually inclined poor person. A Krishna tudat pedig azt jelenti, hogy akarok valamit kezdeni a karmámmal, mert nem vagyok egy igazából lelki hajlamú szegény ember. I'm happy to stay poor, I just want to become spiritually inclined. Örömmel maradok szegény, de akarom a lelki hajlamot. So, Krishna begins speaking Bhagavad Gita, and is that there? And then, you know this verse, Matra Sparsastu Konteya, and so on. So Krishna here is talking about the non-permanent appearance of happiness and distress, and their disappearance in due course are like the appearance and disappearance of winter and summer seasons. They arise from sense perception of sign of birth, and one must learn to tolerate them without being disturbed. Azt mondja Krishna, hogy a boldogság és a boldogtalanság ideiglenes megjelenése és eltűnése olyan, mint a tél és a nyár kezdete és elmúlása. Ó, Bharata sarja, ezek csak érzékfelfogásból erednek, és az embernek meg kell tanulnia eltűrni őket, anélkül, hogy megzavarnák őt. This is the tolerance of karma. Ez amikor a karmát eltűrjük. Aman, here we're talking about taror, api, sahishnuna. Now this is another type of tolerance. És itt most egy másik fajta béketűrésről beszélünk. The other one is the tolerance of karma. Az egyik, amikor toleráljuk a karmát. This is the tolerance of Krishna karma. Ez amikor most jön, ez meg amikor a Krishna karmát toleráljuk. Are you willing to tolerate the karma that Krishna gives you? Hajlandó vagy-e tolerálni azt a karmát, amit Krishna ad neked? That's what we're experiencing now. Ezt tapasztaljuk most. Now, when things are going good, then we are willing to live with that. That sounds good. Amikor jól mennek a dolgok, akkor hajlandóak vagyunk azzal együtt élni, ez jól hangzik. But things aren't always going good. De a dolgok nem mindig mennek jól. And Krishna also is Hari. Krishna also takes away. És Krishna, mint Hari, van, hogy el is vesz. So, are we willing to tolerate the Krishna karma? Hajlandóak vagyunk-e tolerálni a Krishna karmát? Krishna may take away your family members. Krishna elveheti tőled a Krishna may take away, családtagjait, may take your children. Krishna may take away your spouse. a házastársad, Take away your belongings. a tulajdonod. So Pandavas are a good example. A pándavák jó példák erre.
and they just tolerate it. És csak tűrik. So this is the tolerance of a now, which is tolerance, which is not just coming out of necessity. És itt ez a tűrés, ez nem csak azért van, mert szükség van rá, This is the tolerance related to and born of Nam Sankirtan. mert muszáj, hanem ez a Náma Sankirtanból eredő béketűrés. And this kind of tolerance is really integral to our development of devotional service. Ami szerves része az odaadó szolgálatunk fejlődésének. Because a devotee can't see anything separate from Krishna. Mert egy bakta semmit nem lát Krisnától függetlenül. But we have to be willing to accept everything. És hajlandónak kell lennünk mindent elfogadni. So I'm just reading Chaitanya Charitamrita. Olvasom a Chaitanya Charitamritát. So good example. Srivas Thakur's son dies. Egy jó példa, hogy amikor Srivas Thakurnak meghal a fia, This kirtan is going on, megy a kirtan, and in the adjoining room, I assume, because Lord Chaitanya didn't see, then Srivas Thakur's son dies. és feltételezem, hogy a szomszéd szobában, mert ugye Chaitanya Mahaprabhu nem látta, meghalt Srivas Thakur fia. And his mother is crying. És az édesanyja sír. So he had fever, he was sick, and she was nursing him, and he passed away. Lázas volt, beteg volt, az anyja gondoskodott róla, és meghalt. And she started crying. És az anya elkezdett Srivas sírni. Thakur comes in, what's going on? És akkor bejön Srivas Thakur, és And kérdezi, she hogy mi said, her történik. son has died. Szóval, hogy meghalt a fiunk. He said, you stupid woman, stop making so much noise. És akkor azt mondja, hogy te ostoba nő, ne csinálj ilyen ne legyél You're ilyen hangos. disturbing Lord Chaitanya's Sankirtan. Megzavarod az Úr Chaitanya Sankirtanját. So that's a different type of tolerance. Ez egy másfajta béketűrés. And that's tolerance of tolerating Krishna karma. Ez amikor valaki már a Krishna karmát tolerálja. Of course, Lord Chaitanya then said, something's not right here. És az Úr Chaitanya mondta, hogy valami nincs He said, rendben. well, why didn't you tell me? De miért nem mondtátok? And then he brought the boy back to life. És akkor visszahozta a fiút az életbe, He preached to them. aki prédikált nekik, And he says, I'm just a puppet in your hands. és mondta, hogy én csak egy bábú vagyok a kezedben, So you want me to move on to a different destination, so now I'll go. és azt akarod, hogy valahol máshol folytassam, úgyhogy megyek. We accept Krishna karma. Elfogadjuk a Krishna karmát. So the devotees have difficulty with that. A baktáknak ez nehézséget okoz. Why does Krishna do that? Miért teszi ezt Krishna? Why is Krishna putting me in that position? Miért tesz Krishna ebbe a helyzetbe? Why is I don't know, why is Krishna taking away my health? Miért veszi el Krishna az egészségem? Or so many other things. Vagy annyi más dolog. So, tarora pisa hishnuna, being tolerant. Béketűrőnek lenni. And now here's a verse I'm sure everyone knows, or I És hope everyone knows. itt van egy vers, amit biztos vagyok benne, hogy mindenki ismer, remélem, hogy mindenki ismeri. Ki tudja ezt a verset? Okay, we got a good showing, but everyone has to know this. Elég sokan, de ezt mindenkinek ismernie kell. Because you're going to have to chant it to yourself. Mert magatoknak kell majd And ismételni. chant it to others in order to explain why things are happening to them. És másoknak is kell ismételnetek, hogy el So tudjátok magyarázni, hogy miért történnek a dolgok. very important verse. Lord Brahma is speaking this. Ez egy nagyon fontos vers, az Úr Brahma mondja. My dear Lord, one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy upon him, all the while patiently suffering the reactions of his past misdeeds, and offering you respectful obeisances with his heart, words, and body, is surely eligible for liberation, for it has become his rightful claim. Drága Uram, aki őszintén reménykedik benne, hogy egyszer indokolatlan kegyedben részesíted, és eközben megadóan tűri a szenvedést, múltbéli bűnös tetteinek visszahatásait, szívével, szavaival és testével pedig tiszteletteljes hódolatát ajánlja neked, az kétségtelenül megérdemli, hogy felszabaduljon, mert a felszabadulás immáron jogos öröksége lett. Now note the tolerance over here. Itt It's a little different than just the tolerance of a gyani. Okay, it's hot, it's cold, just tolerate it. Vegyétek észre, hogy ez a fajta tűrés más, mint a gyáninak a tűrése, aki azt gondolja, hogy hideg van, meleg van, elviselem.
earnestly waits for you to bestow your causeless mercy. In other words, this is coming. Vagyis őszintén reménykedik, hogy meg fogja kapni a kegyet, tehát jönni fog. Causeless mercy means that we're getting prema. Indokolatlan kegy azt jelenti, hogy megkapjuk a prémát, és a folyamatban to get there, patiently suffering. Megadóan tűri a szenvedést. In other words, don't let me, I want to get over this quick. Vagyis nincs benne az, hogy hát gyorsan legyünk túl rajta. Patiently suffering. Nem, türelmesen tűri. Okay, if I'm going to suffer, let's really go through everything so that, there's no more. I get through all of this past karma. Ha szenvedni fogok, akkor hadd jöjjön, menjek át az egészen, tudjam le ezt a múltbeli karmát. Patiently suffering the reactions of past misdeeds. Türelmesen elviseli a múltbéli bűnös tettek visszahatásait. Karma, offenses. Karma, sértések. It's for instance, if you're having you're at the dentist. Mint hogyha fogorvosnál vagy. Taking out a cavity. És kivesz egy tömést. Or taking out. There's taking out a. Filling. What's it called? Filling. Well, he's not taking out a filling. That there's a. It's gone bad. Anyway, so there's it's bad in the tooth. That means you have to take out all of the contaminated part. Tehát mint amikor a fog meg van betegedve, és akkor ami már így elrohadt benne, azokat a részeket ki kell szedni. Even with the injection, you still feel him crawling around over there and picking. Annak ellenére, hogy kaptál egy injekciót, még mindig érzed, ahogy ott kotor benne. But he has to get it all out. If he doesn't get it all out, then it will grow back again. De mindent ki kell tisztítania, mert hogyha ezt nem teszi, akkor vissza fog jönni. All right, just be patient. Let's get it right. Úgyhogy csak legyél türelmes, csináljuk meg rendesen. So patiently suffering the reactions of past misdeeds. Tehát megadóan tűri a szenvedést, a múltbeli bűnös tettek visszahatásait. És most jön a neheze. Okay, everyone can just sort of hang on there and let me get through this. Mindenki tudja csinálni, hogy jó van, csak bírjam ki, csak But legyünk túl rajta. in the meantime, de közben I'm offering respectful obeisances. A tiszteletteljes hódolatomat ajánlom. With my heart, szívemmel, my words, a szavaimmal and my body. És a testemmel. Bad things are happening. Rossz dolgok történnek. Bad things, sort of misfortune is happening to me. Szerencsétlen dolgok történnek velem. But I offer Krishna my respectful obeisances in all ways. De mindegyik módon Krishnának ajánlom a tiszteletteljes hódolatomat. That's being tolerant. Ez jelenti a béketűrés. And when you're tolerant like this, then you're humble. És amikor ilyen béketűrő vagy, akkor alázatos vagy. It's integral to that heart. Then you become eligible for that prema. És akkor megérdemled ezt a prémát. Again, Pandavas are real ideal example. A pándavák, ismét mondom, ideális példák. So, no Sundays complete without reading from without reading from Vishwanath Chakravarti Thakur. Egyik vasárnap sem lehet teljes anélkül, hogy Vishwanath Chakravarti Thakurtól olvasnánk. So, let me just read his purport to this verse. Hadd olvassam fel az ehhez a vershez tartozó magyarázatot. The means to attain bhakti is described. Itt azt van leírva, hogy mi a bhakti elérésének a módja. A devotee understands that the happiness and distress he undergoes due to performing bhakti and committing aparads are the special mercy from the Lord. A bakta megérti, hogy a boldogság és szenvedés, melyet átél a bhakti gyakorlása és sértések elkövetése miatt, az Úr különleges kegye. In other words, these are the reactions. Vagyis ezek visszahatások. So the reaction, the result of committing those is Krishna's special mercy.
Tehát a visszahatás, hogy ezek jönnek, ez Krishna különleges kegye. A devotee is, when we surrender to Krishna, then Krishna takes charge of our lives. Amikor meghódolunk Krishnának, akkor Krishna átveszi az életünk irányítását. It is like the father who sometimes makes his child drink milk and sometimes makes him drink bitter neem juice. Ez olyan, mint az apa, aki egyszer tejet, máskor keserű nímlevet ad gyermekének. You drink neem juice for different reasons. Különböző okok miatt iszol nímet. It's very antiseptic, so if you have some kind of sickness. Fertőtlenít, úgyhogy ha beteg vagy. Also during mosquito season, it's good to drink neem juice because it keeps away mosquitoes. De amikor sok szúnyog van, akkor jó nímlevet inni, mert távol tartja a szúnyogokat. Sometimes the father embraces and kisses his son, and other times he beats him. Van, hogy az apa megöleli és megcsókolja a fiát, máskor megveri őt. Sometimes he has to correct. Néha ki kell javítania. Even Jagannath Mishra would tell Lord Chaitanya, okay, now I'm going to chastise you because it's my duty. Jagannath Mishra is volt, hogy mondta az Úr Chaitanyának, hogy most megszidlak, mert ez a dolgom. Once in a dream, some celestial Brahmin came to him and he says, you know who your son is that you're chastising. Egyszer egy álomban jött hozzá egy mennyei lény, és mondta neki, hogy te tudod, hogy ki a te fiad, akit megszidsz? He's not an ordinary person. Nem egy közönséges ember. He says, you can't discipline him. He's the origin of all dharma. Nem tudod fegyelmezni, ő minden dharmának az eredete. And in his dream, Jagannath Mishra replies, he says, I don't care if he's Lord Narayan, but right now he's my son, and it's my duty as a father to discipline him. És az álmában Jagannath Mishra azt felel, hogy engem nem érdekel, tőlem lehet az Úr Náraján is, az én fiam, és az a dolgom, hogy fegyelmezzem. The devotee accepts whatever happens to him as the arrangement of the Lord acting for his benefit. A bakta mindent, ami történik vele, az Úr saját érdekében tett elrendezésének lát. Tolerance. Whatever happens is happening for my benefit. Béketűrés. Bármi is történjen, az az én érdekemet szolgálja. Well, it doesn't look like I'm benefiting right now. Hát most nem úgy néz ki, hogy ez nagyon az érdekem. That's all right. When you become Krishna conscious, then you'll know. De amikor Krishna tudatossá válsz, akkor tudod. And sometimes it's like that. És néha ez így van. It's like your parents. Olyan ez, mint a szülők. When you grow up, you'll know how what I did for you was for your benefit, Majd ha right? felnősz, akkor megérted, hogy amit tettem, azt az érdekedbe tettem. And it's true. És ez így van. The devotee thinks, quote, the Lord certainly knows what is best for me, even if I don't know. Karma and time have no effect on a devotee, so this is Krishna's personal arrangement for me. Out of his mercy, Krishna sometimes gives me happiness and sometimes gives me distress, considering how to engage me in his service. A bakta így gondolkozik. Az Úr kétségtelenül tudja, mi a legjobb nekem, még ha én magam nem is tudom. A karmának és az időnek nincs hatása a baktákra, ez tehát Krishna személyes elrendezése számomra. Kegyéből olykor boldogságot, máskor szenvedést ad nekem, mindig azt nézve, hogyan foglaljon le engem szolgálatában. Then he quotes this very beautiful verse that Prithu Maharaj says to Lord Vishnu. Aztán idézi ezt a nagyon gyönyörű verset, amit Prithu Maharaj mond az Úr It's a Vishnunak. verse you may want to learn. Lehet, hogy meg This is akarjátok just the tanulni. translation. Ez most csak a fordítás. As a father, not waiting for the son's demand, does everything for the benefit of the son. Please bestow upon me whatever you think best for me. Ahogyan egy apa kérés nélkül mindent megtesz a fiáért, kérlek, tedd velem azt, amit a legjobbnak tartasz számomra. So Lord Vishnu is asking Prithu Maharaj, ask for benediction. Az Úr Vishnu mondja Prithu Maharajnak, hogy kérj egy áldást. He says, I don't know what's good for me. Én nem tudom, hogy mi szolgálja az He says, but érdekem. you're my father, without me asking, just do what you think is best. Te vagy az apám, kérlek, anélkül, hogy kérném, csak tedd azt, amit a legjobbnak látsz. So I finish here. The person who spends his life offering respects with body, mind, and words to the lotus feet of the Lord, like Prithu Maharaj, while tolerating the suffering of austerities or other hardships, becomes the recipient of two results: liberation from material bondage and service to the Lord.
Az a személy, aki egész életében ajánlotta a tiszteletét testével, elméjével és szavaival az Úr Krisna lótuszlábainak, elviselve a lemondások okozta szenvedéseket és egyéb nehézségeket, akárcsak Prithu Maharaj, alkalmassá válik 2 eredmény befogadására. Felszabadulás az anyagi kötöttség alól, és az Úrnak végzett szolgálat. So, mukti pade dayabak. Dayabak means this becomes one inherits. This is your inheritance. Tájabák azt jelenti, hogy ez lesz az örökséged. But the inheritance comes in installments. De ez az örökség, ez így részekben kerül hozzá. Doesn't come all at once. Nem egyszerre. So you get it as ruchi, and then you get a shakti, and then you get bhava, and then you get like that. Megkapod a rucsit, aztán az ászaktit, azt a bávát, és így. So, yes. Bhaktivinoda Thakur, he was talking about the tolerance of a tree. Bhaktivinoda Thakur itt a fa toleranciájáról beszél. He says, the tree is considered tolerant because it never neglects to offer its cooling shade and fruits, even to the woodcutter who is going to cut it down. Azt mondja, hogy a fát béketűrőnek tekintik, mert sosem hanyagolja azt, hogy felajánlja hűsítő árnyékát és gyümölcseit, még a favágónak is, aki ki fogja vágni. He says, the devotee of Lord Krishna is kinder still because he's compassionate to every living entity, whether friend or foe, desiring only their highest welfare. Azt mondja, hogy az Úr Krisna baktája még kedvesebb, mert ő könyörületes minden élőlénnyel szemben, legyen az barát vagy ellenség, és csak a legjobb jólétet kívánja neki. So, here tolerance, and Bhaktivinoda Thakur goes on, I'm just not reading everything because of time. És Bhaktivinoda Thakur ezt folytatja, csak nem olvasom el az egészet az időhiánya miatt. But Bhaktivinoda Thakur explains, and Lord Chaitanya also, about the tree is this tree, it gives shade and fruit and everything. It is merciful, it is compassionate. Bhaktivinoda Thakur és az Úr Chaitanya is magyarázza, hogy ez a fa adja az árnyékát, a gyümölcsét és mindent, mert kegyes. So tolerance means mercy and compassion. Tehát a béketűrés azt is jelenti, hogy kegyesség és könyörületesség, In other együttérzés. words, humility means preaching. Vagyis az alázat azt jelenti, hogy prédikálás. That you don't just care for yourself. Nem csak magaddal foglalkozol. Give to others. Adsz másoknak. Even those who are not necessarily your well-wishers. Még azoknak is, akik nem feltétlen a jó akaróid. And then on book distribution, on Harinam, we always have experience of this. És könyvosztás során, Harinámon van erről mindig tapasztalatunk. The devotee is trying to do good to someone who tells them, get out of the way, I don't have time, and so on. Bakta próbál csinálni valamit, és akkor azt mondják, hogy menj el az utamból, hagyjál, nincs rá időm. And Haridas Thakur is an example. Haridas Thakur egy példa erre. He's being beaten in the marketplace. Verik a piacon. And he's praying to Krishna, please forgive them. És azért imádkozik Krishnához, hogy kérlek, bocsáss meg neki. So like Jesus Christ, he's being crucified and he's praying, please forgive them. Mint Jézus Krisztus, akit keresztre feszítenek, de még mindig azt kéri, hogy légy szíves, bocsáss meg nekik. So I'm going to stop here, and before I start, I'll talk about pridelessness before we start on verse 4 next week. Most megállok, és majd a büszkeség nélküliségről beszélek a 4. vers előtt. But I will leave you with one meditation of Bhaktivinoda Thakur. De egy meditációt mutatok nektek Bhaktivinoda Thakurtól, ezt adom nektek még. Turn them off before they come, then you don't have a problem. This is in his Bhajan Rahasya. Ez a Bhajan Rahasjából van.
What did I bring Bhagavatam for? Now it's the sixth canto, isn't it? The sixth canto? Oh, that's right. I was going to read about Krishna. That comes later. And this is a verse by Rupa Goswami. Ez egy vers Rupa Goswamitól. No, Purvani, right at the end, a végén. That's it. Chaitanya Mahaprabhu told Raghunath Das Goswami, and always think about Radha Krishna within your mind. Chaitanya Mahaprabhu azt mondta Raghunath Das Goswaminak, hogy gondolj mindig Krishnára, és Radha Krishnára az elmédben. Well, there's devotees here who are just new, and devotees, of course, who are older devotees. Vannak itt olyan bakták, akik újak, és vannak, akik idősebb bakták. But when one actually has the proper qualification of Trinadapi Sunicena, De amikor valaki rendelkezik a Trinadapi Sunicena megfelelő képesítésével, then Rupa Yuktanam. And of course this is Lila Yuktanam. Akkor van a Rupa Yuktanam, és ez persze már a Lila Yuktanam. But when chanting Hare Krishna, this is a devotee's meditation. De amikor a Hare Krishnát énekeljük, akkor ez egy bakta It's meditációja. coming spontaneously. Jön spontán módon I magától. remember Sri Krishna, who in the forenoon goes to the forest, followed by the cowherd boys and the cows. Nanda Maharaj, Yashoda, and other Vrajvasis also follow along. Being anxious to meet Radharani, Krishna leaves the cowherd boys and cows behind and comes to the banks of Radhakund. I also remember Srimati Radharani, who returns to her home from Nandagram after she has caught a glimpse of Krishna's signal indicating their future meeting. Her mother-in-law Jatila orders her to worship the sun god. Radharani casts her eyes down the pathway by which her Sakis will return with information about Krishna's location, which she eagerly awaits. Sri Krishnára emlékezem, aki délelőttönként az erdőbe megy a tehénpásztor fiúk és a tehenek kíséretében. Nanda Maharaj, Yashoda és más Brijbászik is követik. A Radharánival való találkozás után sóvárogva Krishna elhagyja a tehénpásztorokat és a teheneket, és a Radhakund partjára megy. Srimati Radharánira is emlékezem, aki hazatér Nandagrámból, miután elkapta Krishna pillantását, mellyel jövőbeni találkozásukra hívja. Anyósa, Jatilá megparancsolja, hogy imádja a napistent. Radharáni az utat lesi, alig várja már, hogy szakhiai visszatérjenek a hírrel, hogy merre van Krishna. So, what devotees here can see, there's Krishna having breakfast. Bakták itt tudják látni, ahogy Krishna reggelizik ott. And after Krishna has breakfast, then with the cowherd boys, then they all get ready and they go out to the forest. És amikor Krishna megreggelizett, akkor előkészülnek, és a tehénpásztor fiúkkal elmegy az erdőbe. But because Krishna and Balaram are the life of Vrindavan, so all the Brijbasis follow along. De mivel Krishna és Balaram Vrindavan élete, ezért a Brijbászik is mind mennek utánuk. So it's very difficult. Krishna has to do a lot of convincing to get them to go back. És nagyon nehéz Krishnának, nagyon sokat kell győzködnie őket, hogy visszamenjenek. So at a certain point they do. És aztán egy ponton visszamennek. And then the boys can really be free. És akkor a fiúk igazából szabadok. Everyone knows that you can't really have fun when your parents are around. Mindenki tudja, hogy nem lehet igaziból jól szórakozni, hogyha ott vannak a szülők is. So parents and play don't fit in. A szülők és a játszás, ez nem illik össze. And so then Krishna and cowherd boys are playing. Akkor Krishna és a tehénpásztor fiúk játszanak. But Krishna is also eager to meet with Srimati Radharani. De Krishna Srimati Radharánival is akar találkozni. So cowherd boys take rest after they have their morning snack, 10 órás. A tehénpásztor fiúk a 10 órai után lepihennek. And 10 órás is sort of like, I don't know, I never had it when I went to school, but it was between breakfast and lunch, so kids have a snack. A 10 órai, hát nekem sose volt, amikor iskolába jártam, de ez egy étkezés, amit a gyerekek kapnak reggeli és ebéd között. And
And after that, cowherd boys are a little worn out from play. És ezután a tehénpásztorfiúk egy kicsit belefáradtak a játékba. So they're resting while the cows are grazing. És pihennek, miközben a tehenek And legelnek. then Krishna says, I'm going to go look at the forest. És akkor Krishna azt mondja, hogy elmegyek, megnézem az erdőt. So he goes away and he goes to Radhakund. És akkor elmegy a Rádakundhoz. Sometimes alone, sometimes maybe he goes with Marumangal or Subal. Néha egyedül megy, néha megy vele Madhumangal és Subal. And then meanwhile, Srimati Radharani, or meanwhile, similarly, we go back again in time. És akkor visszamegyünk az időbe. When Krishna is sent everybody home, Mikor Krishna mindenkit hazaküldött, and Radharani and the gopis were there also, és ott voltak Radharani és a gópik, because she was cooking breakfast. mert reggelit főzött. So then she also goes home to her place in Javat. Akkor ő is hazamegy Javatba, az otthonába. But Krishna indicated where to meet. De Krishna jelezte, hogy hol So találkozzanak. you have to be very good at reading messages when you become a Brijbasi. Hogyha Brijbasi leszel, akkor nagyon jól kell tudni üzeneteket értelmezni. So just by movement of eyes and so on like that, as he was going, he indicated now that we should meet at Radhakund. És akkor csak ahogy a szemét mozdította, abból meg lehetett érteni, hogy azt mondja, hogy Rádakundnál fogunk So találkozni. Srimati Radharani goes home Srimati Radharani along hazamegy with her friends, a barátnőivel, and there she sort of recuperates from her cooking in the morning, és akkor ott pihen egy kicsit a reggeli főzés után, and dresses and freshens up, as they say. és felöltözik, úgy meg, hogy felfrissül, And then she gets this great news from her mother-in-law. és akkor az anyósától jön ez a csodás hír. Now, if you're married, you usually know that mothers-in-law don't bring good news. Hogyha házas vagy, akkor tudod, hogy általában az anyósok nem hoznak jó hírt. In other words, most mothers-in-law aren't good news. Más szóval a legtöbb anyós nem jó hír. Some maybe, Lehet, hogy van if they're olyan is, devotees. ha bakta. If they're devotees, that's different. Ha bakták, akkor más. So, but she comes and she says, it's Sunday, and now you should go and worship the sun god. De jön és azt mondja, hogy vasárnap van, menj és imádd a napistent. Which translated means, it's Sunday, and you should worship Krishna, who's the original sun god. Ami ugye, ha lefordítjuk, azt jelenti, hogy most vasárnap van, úgyhogy imád az eredeti napot, aki Krishna. But of Az course, eredeti napistent. that's not what the mother-in-law is saying, Persze az anyós nem ezt mondja, but that's what Srimati Radharani is hearing. de ez az, amit Srimati Radharani meghall. So then, not the best English over here, Nem a legjobb, nem a legszebb angollal van kifejezve, but then Radharani sends her one of her messengers. Radharani elküldi az egyik hírvivőjét. He said he was going to be here. You go see if he's been there yet. Azt mondta, hogy itt lesz, nézd meg, hogy ott van-e már. A girl should not wait for a boy. Egy lány ne várjon egy fiúra. So she wants to see, is he there first? Is he waiting? Meg akarja nézni, hogy ott van már, vár rám? And now she says, now she's waiting for that gopi to come back with a message. És azt mondja, hogy itt várja, hogy ez a gópi visszajöjjön egy üzenettel. Is Krishna there, or did he forget? Ott van Krishna, vagy megfeledkezett róla? Or did he get distracted by killing a demon? Vagy elterelte a figyelmét egy démon Or did megölése? the cowherd boys come after him? Vagy esetleg utána jöttek a tehénpásztor fiúk? Tune in next week. Következő hétre hangolódjatok. Or chant Hare Krishna and you'll know the answer. Vagy énekeljétek a Hare Krishnát, és megkapjátok a választ. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada ki jai. Sri Siksastakam ki jai. Sri Radha Shyama Sundar ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi.